Nos, hejhó, szevasztok mindenkinek, itt is vagyunk újra, pörög a csütörtök délutáni stream, itt is vagyunk 2 óra, és el is kezdődik a mai maraton. Mint ugye tudjátok, szokásos csütörtök, péntek, szombat, vasárnap szokott lenni általában a Words, tehát ugye a hétnek az első felébe lenyomtuk azokat a streameket, amik eddig a többi játékkal foglalkozott, és most itt a hét második felébe meg pörög, majd ugye a LOL világbajnokság, ezt fogjuk nyomatni tovább. A mai nap ismét egy nagyon jó meccsünk van, ami igazából 3 perc múlva fog kezdeni, ugye a TES játszik a DK ellen, ugye a Top eSports D+Kiával. Itt ugye ezek a 2-1-es csapataink, és hát kíváncsi vagyok, hogy itt milyen menetelések lesznek. Itt nem nagyon volt időm most így hamarabb elkezdeni a streamet ilyen dél környékén, hogy ott legyen egy kis szóló queue, és akkor utána tudjunk majd érkezni, tehát most elég sok mindent kellett intézni, tehát épp hogy csak így be tudunk csöppeni a kezdésre, de amíg itt van egy kis időnk, amíg itt nem kezdik el a meccseket, addig igazából tudunk egy picit beszélni a csapatokról, meg hogy is vannak itt az állások, meg nagyjából miket pikkeltek, meg milyen karakterekkel szoktak játszani. Közben egy gyorsan itt egy dolgot megnézem, igen, itt van egy ilyen, ez megvan, és amúgy a mai nap lesz majd még egy meccsünk, ami pedig ugye nem más, mint hogy ezt a stream címében is látjátok egyszer, a HLE fog a Fly ellen játszani, tehát ma 2 meccsünk lesz, ugye ez mind a 2 BO3, tehát itt mind a 2 BO3 az már ugye arról szól, hogy most te éppen tovább jutsz-e, vagy még benn maradsz, vagy esetleg kiesel, tehát itt ezek a BO3-ak már először, BO1-ek, ha jól emlékszem, már nem is nagyon lesznek, mert itt már mindegyik csapat, igen, mindegyik csapat vagy 2-1-be van, vagy 1-2-be, yes, igen. Oksa. Jó, akkor ez egyszer megvan. Igen, pillanat, itt közben gyors egy dolgot itt megnézek. Tehát igen, itt a Top eSports ugye 2-1-be van, az egyszer oké, tehát ők ugye a T1-t verték el, a legelején ugye a BO1-be, aztán ugye a Genji ellen kikaptak, és ugye aztán a Fnatic ellen nyertek, amíg a D+Kia, ők is ugyanígy 2-1-be vannak, ők a Fnaticot ugyanúgy elverték, a FlyQuestet is elverték, és ők ugye az LNG ellen kaptak ki. Tehát ők most mind a 2 csapat 2-1-be van, ami azt jelenti, hogy amelyik csapat a mai nap nyer, azok fixen tovább jutnak a következő fordulóban knockout stage-be, ami jelenleg ugye 2 csapat van benne, és hát a mai nap fog még másik 2 csapat oda hozzákerülni, és hogyha esetleg ők kikapnának, akkor ugyanúgy nincsen semmi baj, mert akkor 2-2-be lesznek, és akkor még egy utolsó meccs vár majd rájuk. Tehát igazából nekik vesztenivalójuk a mai napon nincsen, csak az, hogy lehet, hogy nem ma jutnak tovább, hanem egy következő alkalommal, vagy hogyha esetleg akkor se tudnak, akkor ugye akkor esnek csak ki, tehát ők még elég jól állnak. Aztán szia Varex, szia Dávid, szia Dani, szia Zsombi, aztán szia Cassandra, szia Martin, Alex, Padi, Ali mindenkinek. Cassandra pedig egy 23. hónappal itt meg is kezdi a streamet. Hello, szép napot, holnap már péntek. Yes, hát ez így van, holnap már gyorsan péntek, gyorsan itt eltelt a hét ismét, és köszi a 23. hónapot, az 1 hónap, és meg is van az 1000 év után a 2000 év is, tehát nagyon szépen itt gyűlnek a hónapok, meg az évek, nagyon szépen köszi a támogatás, meg hogy ilyen aktív vagy. Aztán Zsombi írja, hogy majd este mehet a szóló, hát este akár mehet is a szóló, csak hát este nem tudom, hogy követed a Discordon a menetrendet, este pörög 21:30-tól az MSB, tehát az MSB is megy, azt is szervezzük, és akkor ott Kodék fognak Fekete Mikék ellen összecsapni. Ők ugyanúgy a tegnapi nap 2 darab nyertese, és ők is a továbbjutásért játszanak, amelyik csapat nyer, az fixen le fog jutni a november 2-ai döntőbe, ami a Gamerlandben lesz, aki pedig kiesik, annak sincsen semmi aggodalomra oka, mert lesnek az alsóági döntőbe, és ott lesz majd még egy esélyük. Tehát konkrétan majdnem ugyanaz a forgatókönyv a ma esti MSB meccsen is, mint itt a Words-ön, amit fogunk nézni, meglátni. És igazából itt már el is kezdődött egy ilyen kis cinematik videó, tehát én ezt most itt bekapcsolnám nektek, meg átállítom a hangot, hogy ti is halljátok, és akkor nézzük is az official streamet, hogy itt újság van. És hogy mi a helyzet? Minden király. Itt délelőtt intézgettük az MSB-nek a dolgait, most lenyomjuk a Words-ot, aztán este folytatjuk az MSB-vel. Ez az 1 hónap, ez most annyira teli van, hogy azt se tudom, hol áll a fejem,
de mondom, Discordon a menetre nagyjából van írva, hogy mikor milyen stream várható, melyik csatornán lesz, hogy lesz, mi lesz. Vannak ugye LOL streamek, Word nézések, volt egy Throne and Liberty. Itt megnéztünk egy új játékot is, eléggé eseménydús ez a hét. Jövő héten is azt hiszem lesz egy új játék, tehát nem unatkozunk. Viszont a hétvégén amúgy a Wordsök azok megint ki fognak maradni, de mindenképp a csütörtöki péntek napokat meg kell tolni. A hétvégén általában majd nem vagyok, tehát a hétvégi meccseket nem tudom bevállalni. Viszont a holnapi meccs az nagyon jó lesz, nem tudom, hogy néztétek, a holnap a G2 fog a T1 ellen játszani. Az egy elég kemény meccs lesz. Milyen forgatás volt? Bezony, még voltam egy forgatáson is, az melyik nap volt? Az nem is tegnap volt? Vagy tegnap előtt volt? Vagy csütörtök van, akkor az tegnap előtt volt, az kedden volt. Lesz egy PUBG verseny az év végén, srácok, és ahhoz volt a forgatás, tehát ahhoz majd minden infót a maga idejében megosztok veletek, amint már lehet róla beszélni, tehát egy PUBG verseny lesz még az év végén, és ahhoz volt egy kis apró forgatás. Yes. Jó, akkor ez megvan. Szuper. Addaném, hali. Szevasztok, hali mindenkinek. Milyen kis felvételek itt az playerekről. Mindegyik csapat, mindegyik playeréről szinte van akár egy ilyen bármilyen sima felvétel. Mindegyikre van egy kis duma. Tök jó, hogy ezeket így megcsinálták. Láttalak a trónosba, azt is tolom. Hát ez elég erős túlzás, hogy tolom. Inkább hébe-hóba játszogatok vele, de most mivel annyi más teendő van, nem tudok azzal olyan sokat játszani, pedig jó game lenne, meg már 2350-es szkórom is van. Egész jó gírt összeszedtem, csak az a baj, minél többet játszok vele. Annál jobban látom, hogy mennyire rengeteget kéne abba grindolni, meg lenne a gíred. Mert én néztem egy ilyen tök jó buildet, amit tök jó lenne kirakni, csak hát az annyit kellene minmaxolni, meg a legjobb bisitemeket megszerezni, hogy az elég esélytelen, tehát így hébe-hóba játszogatok vele, de most inkább ez az MSB meg a Words a prio, tehát szerintem a Throne and Liberty-t nem azt mondom, hogy abba fogom hagyni, de még jobban szüneteltetni kell, még annyit se fogom nyomni, mint eddig, de kipróbáltam, nyomtam, jó game, de nincs rá most idő. Na, meg is érkeznek a csapatok, Brofis megvan, bejönnek a coachok is. Bam! Ilyen Covid óta terjedt el ez, hogy itt ökölpacsiznak, addig készfogás volt? Vagy már akkor is ökölpacsiztak az előtt? Nem vágom, de menő ez az ökölpacsi. Vedius, Azel és kapitány Flowers. Barátok itt vannak ismét. No. Szerencsére akkor mindjárt igazából a vétónál bent is vagyunk. Pont ezt akartam kérdeni, hogy van-e valami múltja ennek, hogy csak ökölpacsi van. Nem tudom, ez most nekem így pont most jutott eszembe, hogy itt láttam, hogy ökölpacsizgatnak, de nem tudom, hogy régen mi volt, vagy ott hogy volt, vagy hogy volt-e régen egyáltalán ilyen más bevonulás, vagy más üdvözlés, vagy ez most csak egy ilyen sztori. Kíváncsi vagy, hogy hogyan alakulnak majd a mai meccsek? Hát igen. Nem tudnám megmondani itt a kettő csapat közül melyik fog nyerni, vagy hogy lesz a sztori. A kettő csapat közül kitartok esélyesebbnek. Hát... nem tudom, nekem a D plusz Kia csapata is elég szimpi, de hát azért a Top eSports se gyenge, tehát itt nem tudod azt mondani, hogy most melyik csapat van, én nem tudom. A mai meccsekre nem nagyon tudok semmit mondani, hogy őszinte legyek, ezek elég kemény meccsek lesznek. Jó, most itt el is kezdődik végre. Jónban ott van egyből, nem lesz Jón, megtört itt a Jónátok.
De ezeket a föntebb mondtam, megnyitom ezeket a karakteres infókat, hogy azokról meg tudjak dumálni, hogyha vannak ilyen sztorik. De nem tudom, hogy mióta, rengeteg meccs óta az a Jón, az fixen ott volt, vágod? Megkapta Zsombi a forgatókönyvet? Aha, nem rossz, nem rossz. Hát én nem vágom. Ennek én most nem láttam még a forgatókönyvét, nem tudok erre mit mondani. Hát mindjárt mondok nektek 2 számot, amivel hát egy picit előrébb lesztek. Nem tudom, hogy ez most bármit itt fog-e. Igen, tehát Global Power Ranking. Hát a Top eSports ugye 4. helyen van, tehát az azért nem egy rossz sztori. blyyyy 8. hely. Ha most valaki ezt szerint akarja megmondani, 34-et nyert a Top eSports, 12-t veszített, a blyyyy 27-et nyert, 19-et veszített. Tehát a statisztikák alapján ugye az LPL-ben játszik a Top eSports és az LCK-ben a blyyyy. Lehet, hogy igen, ez a statisztika ugye a Top eSportsnak kedvez. És akkor utána van egy FlyQuest-ünk, meg egy HLE csapatunk is. Azt is most megnézhetjük, hogy most erről beszélünk. Hát ugye a HLE az LCK csapat és 3. helyen állnak, még a FlyQuest 16. hely, tehát LCS csapat. Igen, a FlyQuestnek nagyon-nagyon kell küzdenie, hogyha mai nap nyerni akar. Az biztos. Tehát igen, a HLE-re hamarabb mondanám én is azt, hogy ők esélyesebbek a mai napon. Azért a Top eSports-ra nem feltétlenül tudnám ezt így elmondani, meg rámondani, hogy az annyira nem egyértelmű a sztori. Na, és akkor Top eSportsnál itt látunk egy olyan picket, hogy Sinzao. Ezt meg kell, hogy nézem, mert én nem emlékszek rá, hogy Sinzaóval játszottak-e már itt a Worlds-ön. Igen, de eddig nem is hozták, pont most mondják a kaszterek is. Nem játszottak még Sinzaóval. Jó, akkor ezt meg csak elnézem, mert pont most mondták a kaszterek is. How well TN is going to be able to perform on this pick, because Skarner does pretty heavily, I think, outscale as far as the utility. Skarner ellen azt mondják Sinzao. Basically saying that they're very likely going to give Showmaker the last pick, so we can see the entire draft. Maybe thinking about a Silas once more, but you don't want to have to blind pick that. Ugye Crane fog menni Aurórával midre, Cassante top, Sinzao jungle, és akkor hát ugye Jackie Love, mint a AD carry, neki kell majd valami AD carryt hozni. Ő jelenleg Jin meg MF-et játszott itt a Worlds-ön a main szakaszba, Meiko pedig rellezni szokott, de azt ugye most az ellenfél Moham elhozta már. Poppy ugye ki van bannolva. Meglátjuk, mi lesz ebből. Aha. Igen, rámentek ott a support bannokra. AD carry bannokra nem is foglalkoznak. Szia Niki, hali-hali. Utolsóban érkezik, hogy a DK-re fognak rámenni, ott ugye egy AD carry-re, vagy még egy midesre tudnak bannolni, úgyhogy midesre bannol a Showmakerre, hát most nem nagyon tudnak, mert ott LeBlanc, Silas, ugye azt már ugye kirakták, Ari, Smolder, ezekkel játszott eddig, ha meg AD carry akarnak, igazából aiming az Ziggsel játszott, de Kajszát bannolták végül, nem is Ziggset. Jó, tehát blyyyy az most igazából egy mideset vagy egy AD carry pikkel. Ez meglepő, hogy a midessel kezdik, Orianna. Úgy durva, hogy még mindig itt van a Jax. blyyyy itt van a Jax. Szerintem a Jaxnek van az egyik legrosszabb pick és win aránya. Tehát nagyon sokat hozzák, és szerintem nagyon keveset nyertek vele. Talán eddig 2 meccsen nyertek vele összesen, és már vagy nem tudom, egy 10 meccsen kipikkelték, de ezt még pontosan meg tudom nektek mondani. Szóval kíváncsi vagyok, hogy áll pontosan ez a szám. Aha, Worlds Main Event. Karakter statisztika. Jax. 8-szor hozták, 14-szer bannolták, 2. Win, 6 lose, 25%-os win rate van vele. Poppy, 6-szor hozták ki, 1-szer nyertek vele. Ez kemény. Ez kemény. Ó, és akkor egy Ashley Brown érkezett meg ide.
botlane-re. És ott az X AD carry. Nice. Az X-et harmadjára fogja aiming játszani. Kíváncsi leszek rá, hogy mit tudnak ebből kihozni. Igazából 2,3-as KD-je van aimingnek, tehát ez amúgy egész jó. Csak ebben az az érdekes, hogy amikor Ezreal-rel játszott, akkor nyert, amikor Smolderrel játszott, akkor nyert, és mind a kétszer, amikor Ziggs-ezett, mind a kétszer vesztettek. Tehát nézzük, hogy Ziggs-el meg tudja szerezni az első winjét a D plusz Kia, vagy sem. Surprised to see Smolder return to the bot lane because after the repeated nerfs, like the reason why you see it mid top into these safe laners is because he has a rough laning phase. You want that time to be able to scale up, get to that point, but és nem az X lett a vége, hanem Smolder lett a vége, jó. Smolderre már nyert. Akkor nem az X-es lett a vége, itt a végén az utolsó másodpercbe átállította a sztorit. Na, akkor egy perc és megyünk is befele az első meccsünkre mai napon, és akkor utána pedig attól függ, mennyire lesz szoros a meccs, ugye BU3 esetében is mellett, hogy 2-0-zni fog az egyik csapat, de szerintem ez egy 3 meccses kezdőmeccs lesz, és akkor a másodiknál látom hamarabb a 2-0-át, hogy a HL elveri a FlyQuest-et 2-0-ra, ebbe nem tudnám belelátni még, az inkább hamarabb lesz egy teljes BO3 hosszabbításos harmadik pályával. No, hát akkor let's go, good luck, have fun. Kameránkat itt lesrakjuk a helyére, aztán mindjárt indul is itt a első meccsünk. I think it's potential to be standard lanes. I don't think anyone has these massive advantages in the bot lane, but we'll see what they lane swapot elég sokszor csinálták. Nézzük, hogy most akarnak-e lane swapolgatni. De hogy nézzük itt a minimapot, hogy hova mennek, hát alapfelállás van, tehát itt nem nagyon lesz szerintem semmiféle lane swap. Majd max, hogyha lejön a 6 perc környékén ugye a void grab, akkor max oda ki tudnak menni, addig meg igazából csak itt mindenki marad a saját kis helyén. Mind a kettő AD carry-nél izé van, Cleansy van, viszont Mohamnál Ignite van, amíg a Baromnál Heal. Minden teleportoznak, topon teleportoznak a junglerek, ugye egyértelmű, hogy hozzák a smite-okat. Na jó. És mégis ott van a lane swap, support bejött midre, Smolder megy be topra. Mégis lett lane swap. Viszont csak az egyik oldalról. Igen, itt topon lehet látni, vagy topon, hát a felső részen lehet látni a negyedik csapat tetszik a 8. csapattal. Így kezdődik az első meccs. Egy kis pauz. Hirtelen nem látom, hogy melyik játékosnak van problémája, vagy mivel van problémája hirtelen. Mire fel a pauz. Én nem tudom, hogy ilyenkor amúgy game pauz. Aha. But it's paused while a sweeper is going off. So we now hear that sweeper. I really hope they can't hear it as well, because it's rather loud. It's the sweeper resonance noise. Yes, it's right here. It's just there. The brush is very swept at this point. That brush is controlled. The update that we have for y'all so far is that the pause is related to potential hardware issues, but we don't know anything more than that right now. So hardware probléma. Investigating and figuring out what is going on there. Hopefully we can get to the bottom of it, see what's going on. Nem látjuk, hogy melyik. We haven't even got to see exactly what's shaking out yet in the game, except for the fact that hey, the lane swap is on the menu, and that's how we're starting the series off. And I mean, mostly when we've seen these lane swaps at Worlds, it's just to get a little bit of experience, you know, get to level 3, játszik amúgy ennyi pro player, és őket nem zavarja, hogy ott a kezüket nem tudják rendesen odarakni az asztalra, mert ott van a pulcsi. So that's kind of the expectation, I think, here from aiming. Yeah, and I mean, we've seen. I would say, in my opinion, that the current iteration of lane egyik se izgul nagyon, hogy most rá tudnám mondani, hogy ott van a hardware probléma.
Vagy valami staff a háttérben ott lenne, akik mondogatnák a dolgokat, vagy néznék a dolgokat. The sweeper is gone. Yeah, it's done. Praise to the production team. Thank you, production. We appreciate that. We are saved. The longest duration sweeper of all time in League of Legends. It reminds me of the Corky E-bug. Oh god, in a pause, sometimes you get it, no, you come out. Legalább van egy valaki a háttérben. Yeah, you just hear the Gatling gun for the next 40 minutes. Do you guys remember back a few years ago when Amumu's taunt or laugh or something was global? For a couple of patches. I do remember so that. Even solo queue players, it wasn't just competitive pauses, it was everyone was just subject to an Amumu player's whims. The Nunu used to be like that as well. And you could do the like robo Nunu or whatever and spam the laugh. And you could just hear it the entire game. Because you can't actually mute in game, you can't mute the actual like emote sounds. No. So it was an experience like League of Legends back in those patches. Darker times in League of Legends, but it sounds like we'll hopefully be hopping back into the game here real soon. And then we can get this game one underway. Top versus DK. You guys already talked about it a little bit, but DK coming into the 2-0. Milyen vicces az egyik embernek. They started off with what I think a lot of fans. Nem is látszik, hogy ki a feje. Az egész monitor kitakarja a fejét, a másiknak meg annyira lent van a monitorja, hogy majdnem tényleg az asztalhoz hozzáér, és meg kilóg a feje a monitor fölött. Ahány player, annyi különböző tényleg beállítás, hogy van a monitorja. Nézd meg, brutál lent van, a következőnek brutál fent van. Viszont, ahogy látom, el is indult a meccs. Megyünk tovább. Nem derült, hogy mi volt a probléma, vagy kinél volt a probléma, viszont nem is kell, mert működik minden. De a supportok bejönnek szokásosan midre, az AD carrybe mennek a topos lényre, meg a botosra. Ugye? Mindig az AD carry farmol, a topos csak az XP-t viszi, és akkor, ahogy egy jó nagy wave ott lesz már, ugye, a turret alatt akkor szoktak ugye teleportálni. Ez még egy kicsit a hád nem érkezett meg, de most már meg is érkezett. Szupi. Közben Gerikun, köszi a 84. hónapot, hoppá! Ez az 7-es. Akár hogy számoljuk, ez egy 7-es, igen. Nagyon szépen köszi a 7000. hónapot, srácok, mindenki, aki itt van, egy nagy GG spamet írjon Gerikunnak. 7000 éve itt van. Az egyike, a top 3 leghosszabb, legrégebbi feliratkozóim között állt. Gerikun nagyon kemény, nagyon jól nyomja. Atommal, meg dózerpapával vezetik itt a legnagyobb hónapos streakeket, és akkor itt közben meg is érkezett ugye Kingen a Wave-re, és akkor a szokásos 4v2-s dive-ban. Nézzük, 3-as, az egy elég jó sztori neki. Hát igen, ez így annyira nem jön össze, viszont így jó, mert ugye kijött a Jaxnek a stánja, és akkor most be tudnak flashelni érte. A Tiana instant meghalt, a First Blood az ott van nekik. A Realnél mondjuk az annyira nem jó. Ezt meg akarták hagyni az Asnek, de nem tudta elvinni, ezt ugye elvitte TES, Cassante, ő megy haza, és hát topra odaér, viszont ott lesznek pont a mobok. Kingenre vissza akarnak menni. Jackie Love. Oké. Ezt a Braumnak kéne elkezdeni. Braum elkezdi, aztán az jó. A Braum az pont ki tud flashelni nagyon szépen. És ki kell flashelnie. Úristen, de gyönyörű. Ez pont annyira ki lett centíze mindegyik játékos részről, hogy nagyon több még egy lövés, mert nem tudtak volna elviselni, de ez szép. Ezt nagyon szépen megcsinálták. Hát igazából 2 killt elhoztak belőle, és akkor egyből Cassante tépézik vissza topra. Igen. Jó volt. Hát... Igen, rengeteg mobot volt. Próbált volna stanolni, megjátszani, de nem tudta sajnos azt már kidodzsolni. Essének a W-t. Az a durva, hogy 2-1 az állás, de ugye a First Blood miatt mintha nem is tört volna semmi. Csak az a First Blood ugye egy supportnál van, ami valószínűleg azt annyira nem tudja kihasználni, tehát az, hogy a Jaxhez ment volna, akkor az neki sokkal jobb lett volna. A Cassante barát, az topon most kezdi el még csak a farmolgatás, még csak 3 farmja van, de majd szépen
később. Majd itt utolérje a többieket. Közben itt a Jackset nem hagyják békén, tudják, hogy nincsen flash-e. Megpróbáljuk még egyszer bedive-olni. Still hanging around, but Lucid is also here farming up his own Grom. So normally we see these swap backs, right? And the reason why the swap backs are quite important is because of the wave states after all these shenanigans happen. The problem ezek nagyon rámennek. Még a békát se hagyják ott nekik. Full agróba nyomják. Tudják, hogy Jaxot nem tud semmit csinálni. Kingennek viszont brutálnak problémája van, az be van frízelve. Jax az meg azt mondja, hogy jó, akkor megy vissza topra, és akkor most vagyunk, hogy 6. percre kísér a két topos meg a két botos a helyére igazából. Hoppá, ezt a pinket azt mondja az, aki nem kell. So he's now happy to be matching up against this Ashe, and him and Moham will be heading out towards bot. They're being covered by Lucid, and they should be able to fix this wave no problem. But we can see JackeyLove already is starting a bit of a slow push here for himself. Igen, ennyi volt, pörög a slow push, JackeyLove-nek volt flash-e, Brown meg ki tud ugye ugrani, csak van hülye, de nem tudom, hogy elnyomta-e már vagy sem, nem volt hülye. Ez nagyon szépen, brutál szépen bejöttek. És ott is van a free shari, ami TN-nek megmondja a Singornak, hogy a void grabok. Ja, szokásos csere. 3-0 a void graboknál, meg 1-0 a sárkányoknál. De nagyon szép. Gank volt itt boton, ez nagyon tetszett. Did lose a couple of minions there as he gets shoved in. The wave isn't quite back yet for Showmaker to push, so it will be a cannon wave as well. So Cream's not going to miss too much. Minden amúgy egy jó 20-as farm különbség van. Az még azért kemény. Krém barátot nagyon le van szivatva. Neutral objectives being handshook as you're talking about, aiming 38 stacks, so pretty much exactly where you would expect the Smolder to be at this point. And you've also got to say, JackeyLove now has to be careful for the next couple of minutes. Did lose his flash, obviously gone out. It was Mako that gave his life. But now you're looking over, Moham has flash, Lucid has flash, and this is very, very dangerous for the match. If you have the cleanse available, it's not necessarily going to matter. Viszont 6-os lett. 6-os lett, tehát most az SU ultig tudnak pörögni, de hát hogyha az AD kérdés megy, hogy Smolderre van Cleansy. Cleanse. Bármikor el tudja nyomni. Viszont az SU ez hamarabb visszajön. Ezt most el is kezdtek egy kis fightot. Momnak a flash-ét szedték ki, viszont látszik, hogy itt nagyon agróba nyomják. Az instant elnyomta. Semmit sem akar fölöslegesen meghagyni. Ez konkrétan instant, hogy feljött az a Brown, aztán instant le is szedte. És azt mondja, hogy jó gyorsan megy haza, aztán jön vissza, addig Moham XP-zen egy kicsit, hogy ott ő is 5-ös legyen. Bedive-olni nem tudják, és akkor Skarner meg fogják várni valószínű. How are you going to fight back against an Ashe Braum? And they just walk up, leverage the level 6 that JackeyLove has, they force Moham out, and then they get a really nice trade onto aiming, forcing him back. So even though he loses his flash, JackeyLove still actually not Moham próbálja előkészíteni ezt a botos gank opciót Skarnernek. I mean, they've already taken 3 plates, they're very close to taking that 4th. They just denied an entire wave to aiming off the back of that trade that they did push him back from. És Sinzo is itt van, tehát egy jó kis 3v3 lesz. Ilyen megérkezett, viszont a Lane az pushol befele, tehát itt nem lesz egyszerű bármit csinálni. Mondjuk most a Barom oda megy Vision csinálni. Igen, az a baj, hogy itt Baromnak ez nem volt. Of top esports, Lucid now hanging around the mid wave instead, as TN will find another control ward and clear that one out. It feels good for top esports to be able to get this early of value out of those first 3 grubs. Ez az uranya majdnem topon is. Trade those neutral objectives early on, having both top lane and bottom lane colliding the waves into the turrets like they are. You're getting plenty of early value there. You certainly are. And right now, it's kind of a slow affair, largely because of, well, the compositions. Both teams kind of waiting for jó, Smolder egyedül marad, midre megérkezett egy gyönyörű ulti. Orinak volt flash, nincs flash. És akkor itt van egy kis
idő a midgankekre. Hoppá. It makes it so much harder now for DK to actually contest here if they want to, because Showmaker is now missing that flash. So if you show up to this objective fight, could be problematic. Aiming is able to get the push though, and ilyen 1 perc múlva lesz Void Grab, másfél 2 perc múlva Sari. Pont jó. Top eSportsnak. Ki akarják szedni Showmakert, akkor azt meg tudják tenni, de hát Amynek is van még flash-e. Hát itt botton szerintem 1v2-be vasz, és semmit nem fognak tudni csinálni 8-as Kassantéval. Pléteket viszik mind a két oldalt, rengeteg gólt tud ebből jönni, mert mind a két csapat viszik tényleg így full egálban lesznek. Ott viszont már baj van itt, hogy 3-an vannak itt, igen, azt már annyira nem hagynám én se. Első turret megvan, topon lement. Egy picit el tudnak húzni, hogy egy extra gold jön a first turret miatt. Mondjuk valószínűleg boton is mindjárt beviszik a... Look at 369, a half a level up from Kingen, and that's just come from him moving around the map, being at the right waves at the right time, and Kingen's kind of been playing catch up a little bit, as top esports have been the proactive ones when it comes to moving around the map. Hoppá! Valakinek megint nem jó valami. Milyen rossz lehet így játszani, hogy 10 percenként itt valami szünetek vannak. The scaling for DK is really strong, so they may feel okay to be down a little bit in gold. The question is going to be actually, keep it within reach, over this next 10-15 minutes. Are they going to be able to, maintain this slight gold deficit, or is top going to be able to really accelerate the game, utilize those 6 scrubs, constantly push these waves, and bring the gold to a level where you can't really compete realistically in the 5v5? So since we have a couple minutes to talk about it anyway, because of the pause, again, not exactly sure what that is yet. We'll let you guys know when we figure out more. Nem látunk semmi ízé nagy hekkelgetést, hogy valaki nagyon intézni a dolgokat. Kia. Mindenhol ki a szponzor. Kia, Audi, a Széke, Mercedes. Nem rossz. Automárkák nagyon itt benne vannak ezekbe. Egregious enough that top esports need to have accelerated the game to a certain point that that's the only way that they can win, because in my opinion top esports' composition has great pick potential, right? In particular with Cream and Jakulov on Aurora and Ash, you have that great assassination potential, you pick out a target, especially low mobility targets like Orianna. With all this potential collapse that you have, Felső ultikat CD-re nyomni kell, aztán hogyha az betalál, akkor azzal el lehet indulni, fájtolni. Will get to a certain point in the game where the stacks on Smolder become so egregious, and I think the Jax on a side lane is going to be your other potential problem that DK can look to leverage. The next question then becomes, do you trust DK enough to execute upon their composition? Because I think in this tournament they've showcased that their setups around objectives aren't always optimal, the decisions that they make on side lanes are a bit questionable. Menném, hogy külön másodást látnak az ottaniak, meg külön másodást látunk mi. És ugyanezt mutatják. Ezt is gondoltam volna, hogy ennyire külön vannak a dolgok. Ez már megy tovább? Igen. Ez folytatás, mert az unpause megvan. Itt viszont, ahogy látom, ez egy 6-0-ás Void Grab. Hát, de még valami nem oké, nem? Ez már ready head? The question is, can you execute as well as top? Because as Betty's saying, there is always going to be those opportunities for picks and for outplays, for a failed execution. But I think it is almost impossible to fight front to back against Orianna, Jax, Rel, Skarner, and Smolder when you're at 3 items if the game is close. It just becomes so difficult. There's so many threats. That the counter engage I think is going to be ridiculously tough for them to deal with. Eshinek megvan a statikja, a Smoldernek megvan a Trinity. Minden is megvan Auróránál, az itt Orianna meg még nem ment haza, pedig neki azért több farmja van, biztos, hogy megvan már neki is. A Junglereknél is már megvan az első item, és topon valószínűleg a Jaxnak is megvan, csak ő is meg ott látjátok, hogy hol van a minimapon. Haza vagy, ezt is megveszi a Trinity-t. No, második sárkány, ezt a top esports simán elveszi.
bLYYYPLAYS ezzel kikerget, így a sarikálás így 1-1 lesz, nem nagyon kell itt tovább erőltetni tudták. Lucid tudta, hogy itt nem sok esélye van, inkább let it go, hagyd vigyék. Szépen lassan növekszik az a gold, az most már egy picit több, mint 1000. Hopp. Kiment egy ulti, kiment két ulti, kettő ulti kiment, Brown tankol, sok. Azt mondták, sok. Nem akarjuk a T1-es türet alatt ezt a fightot. Aztán nem egy jó ötlet, főleg, hogy már 6-os mindenki azon az oldalon. Na? When you do go aftershock, almost always people are going more of those supportive styles and largely playing towards grasp when they do play Heartsteel, but is going to go for that scaling build, so even kind of more. Ismét a Ward csata. Szerintem 11. perc vagyunk, de már most annyi Wardot kiraktak a playerek, mint néha. Mi nem rakunk ki ennyit, hogy izé. Diamondos solo queue-ba fél óra alatt. Sajnos. És mennyivel jobban sebzi azt a Smolder. Ajjaj! Nagy a baj, dupla ulti kijött botról is, viszont jön a TP is. Kassantétól érkezik, support meghal. Moham lassítás az nagyon durva, ott van. Végig sztomolva van itt mindenki. Megérkezett Showmaker is ugye teleportál, de neki is menekülni kell, hiába van ultia. Öten fogják kergetni, nem is tudom, hogy ezt végig akarják kergetni, de le fogja fightolni, az ultia kiment, de hát már nem tudja elhúzni annyira, aztán az Brown-tól kipörgött, Kassantének odaadták a killt. Ez egy 6-2, és így most már ez az 1000 gold, az hirtelen 4000 gold lett. Jó, ez egy elég beteg setup volt itt boton. Azt mondták, hogy mindenkinek ide kell jönni, 2 TP kijött. Ez kemény volt. Pedig én csak 3-an voltak, de egyből, konkrétan egyből minden egy TP egyszerre jött ki szinte. Jó volt nagyon az a Aurora ulti is. Jax ki tudott menekülni, de Showmaker már nem. Egyedül beragadt. Jó. Top e-sport, így egy picit átvette a vezetést, így igazából simán azt mondják, hogy akkor Herald a miénk. 9 plate-et vittek el, még a bLYYYPLAYS az 6-ot. Ott is van azért egy kevés gold különbség. Na. És akkor a Herald az megvan, kérdés, hogy ezt topra biztos nem rakják le, ott ugye tier 2 lenne, valószínűleg ez a mides tier 1 fog kelleni. Minden tudja magát Showmaker egy picit tartani, de boton 1500 gold különbség 16. percre azért az nagyon kemény. Azért az nagyon kemény. 2 nuba van, Smoldernek a stackje száma 124, az még egy picit azért le van maradva a 16. perchez képest, de most csak szerintén 20 perc környékén szokott az átfordulni, és akkor onnantól szokott így egálba lenni a perchez képest, ugye szor 10, vagy éppen akár többe is, attól függ, mennyit tudsz stackelgetni. Hát a Heraldot lerakták mindre, de ez csak egy egyfejelés volt. Itt nincsen nagyon semmit, viszont brutál mód bement az öreg Shinzo, és amúgy egyszerűen nem hal meg, nagyon durván ezt túl tudta élni az egészet, és nézd meg Jackie Love megint a supportot le tudják szedni egyesével, és a D+K-nek low HP-n kell mindenkinek kimennie, amúgy Top eSportsnak Shinzo az, aki majdnem 1v3-at, 1v4-et kitankolt, nem halt meg, és gond nélkül kijött. És akkor az a mides tier 1-es türet meg is van, és tudnak menni a tier 2-re is akár, de nem mennek. Azt mondják 45 szek, majd a Sari. Igen, nagyon sok emeraldia, és akár fölötti playerből ez hiányzik, akár mennyire is sokan ezt nem akarják. Ez nem egy szóló játék, sokan nem tudnak csapatba játszani. Hát igen, a wardozás az annyira fontos, de hogy ők pink wardot vegyenek, és hogy ilyenre költsenek, az esélytelen. Ezt nem nagyon szokták sajnos. Jó volt. Szép. 7-2, és hát ez már egy 5000.
gold különbség, és ebből 2000 ott van Esinél, 1000 a supportnál, 1000 a junglernél, és a maradék ugye a top meg a mid. Mid az tök egál. Orianna tök jól tartja magát. Kemény. Sari. Ott is van a Sari. Instant rá is ment. A top eSports instant el is viszik. Topon van tier 1, miden van tier 1, boton van tier 1. Neki igazából semmi extra dolguk nincsen. Menni tovább. Botot azt bevitték, mindjárt még egy autótokon múlik, az már nem tudod, de azt mindjárt itt a mobok is lövik, úgyis van, megvan. Topra felmegyek Kasszán, te teleportok újra, azóta visszajöttek, és akkor igazából minden kell még megindulni. Ugye Braum az már itt van, GL&HF pedig érkezik. Ultia van mindenkinek, tehát itt valószínűleg, hogyha lesz fight, akkor ez egy nagy fight lesz, viszont erre a fightra vigyázni kell, mert ugye 1 perc múlva érkezik a Baron is, tehát Baron előtt nem annyira szerencsés meghalni, de 1 perc az még azért egy picit odébb van, az nagyon jó volt a Jax-től az a beugrás. GL&HFnek kéne kimenekülnie, de nagyon szépen a Braum aztán minden is ott megfogja. GL&HF ott full be van defelve, nagyon szépen megmentette Sinzóval meg a Braummal. GL&HF hátulról tud mindenki többet, a Skarner ultit kiflashelte. Ilyen nagyon szépen. 1-1-es csere. De GL&HF ezt nagyon szépen megjátszották. Ugye Jax all-in ezett rá, pörgött a flash minden, de hát 4-0-3-ra még mindig nagyon jó a statja. Itt lehet még egyszer megnézni ezt a teamfightot, de Jackson nagyon szépen bepörgött. Még ott ugye volt egy ping. Gyorsan ki lett szedve. Kingen azt mondja, hogy jó beugrik. Az Orianna damis ott volt, de ez még így is kevés volt. Ez még így is kevés volt, és onnantól kezdve Oriannát nem engedték közelebb, hogy azt befinisseljék. Ja, azt az Orianna ultit nem is láttam még ott, de akkor az is volt. És azóta már vissza is jött, ennyi volt, most már van megint. Ahogy GL&HFnek is ismét van esi ultia, mindenkinek ismét van ultia. Talán a Relnek van még egy kicsit CD rajta, meg a Braumnak, de a többi playernek már van. Baron az lesz spawnolt, ugye 20. percet átléptük. Egy jó 5500 goldos különbség van. Very consistent. Tian alone has been having a great game. His presence has been felt all across the map. But this bot lane in particular is really standing out here in game 1 of this series. Instant, ugye mivel be van pusolva az összes lane, simán az erdőt is el tudják vinni. Még ennyivel le tudják szivatni a D+Kiát, mert ugye elviszik a redet is, XP-t is, goldot is, pénzt is, mindent is. Brutál mód, szegény Skarnert levadázták, ott volt a Braum, aztán minden is. Hát Sari nincsen, mármint bocsánat, Baronhoz nincsen smite, hogy a D+Kiánál így relatív fél percig még ezt simán el tudják kezdeni. Jax tudja tolni a botot, és ahogy látom, D+Kia elengedi azt a Baront, inkább beviszik a midet. 2 tornyot bevisznek. Viszont megy egy teleport le botra, hogy azért nem adják oda ilyen egyszerűen. Ezt a Baront azt elviszik, midre is mennek. Meg lesz-e? Midet is beviszik, akkor botot nem hozták be. Moam lovos. A Braum az pont nem talált el, Kingemnek kell kiflashelnie. Hát van még teleportja, Jaxnek lehet, hogy gyorsan el akar teleportálni, de az a Braum az egyet betalál, akkor onnantól kezdve az nagyon jó. Braumnak volt flash-e, már nincsen, és innentől kezdve autóatakokkal le lesz tanolva, és onnantól kezdve már semmit nem tud csinálni. Ennyi volt, és Krém megszerezte a második kijét, így ott már is ugyanúgy a miden is már 1000 goldos gold lead van, és így mindegyik lane nagyon durrán tud vezetni. 43 000 a 36 700-hoz képest. 7000-es gold különbség van, ez a következő teamfightban akár be is fejeződhet. 2 perc van ugye ebből a Baronból, ezt a Baront ezt simán tudják tolni. Igaz, nincsen Kassantének ugye teleportja, de ugye Krémnek van, valószínűleg Krém fog menni topra, többiek miden mennek, és akkor azt a botot meg lehet, hogy el is engedik. Ugye topon van még kint a tier 2, tehát az nekik még mindenképp kellene.
de itt nagyon fontos lesz az, hogy hogyan játsszák meg ezt a ward harcot, mert nem lenne, hogyha bárkit elkapnak. Közben még voltak, hogy minden is ott van a tier 1 vagy tier 2, vagy csak bottom pusolták azt be teljesen. We talked about it briefly where like 369 was getting slightly more experienced than Kingen. We talked about how they were moving Jack 11 to the right lane at the right time and just these very small things már 2 szint különbség van az erdőbe, mindent tartják magukat, boton is, meg a supportok között is 2 szint különbség van. Azért az elég sok. Azért az elég sok. Baronnal hazamennek, nézzük Esi ulti, meglódul le boton, de meg is lódul boton az ulti, bam! Jackset szájba lőtték, de senki nem volt ott, tehát nagyon nem tudtak mi ellen mit csinálni, viszont egész jól a HP element. Sárkány ott van, ez egy harmadik sárkány D plusz Kia ellen. A Baron Powerplay pedig 2000 golddal fog valószínűleg véget érni, és ebből már nagyon nem lesznek pushok. Azt mondták, hogy jó, szépen visszavitték a léneket, hazamennek, elviszik az objektívet, a fixere mennek, megvannak az új itemek, mennek, gyors rezetelnek, aztán utána nyomják tovább. Ugye Brown volt otthon egyszer, I think that this was the level of play that people were expecting from 2B Sports, especially after their incredibly strong performance from the regular season. And he's hoping that they can continue this as they continue through the World Championship. Of course, this is only game 1, and right now they're looking like the favorites, but we've always got to come back to that igen, ez még csak az első meccs, de már itt 7000 különbség van, ahhoz képest a D plusz Kia nagyon jól tartja magát. Nem tudom, hogy ők itt hogyan tudnának teamfightot nyerni. Ramana and the Trinity Force, 222 stacks right now, so just a couple more, and he will be online Smolder. Now the problem is, you're staring down the barrel of a 7,000 gold lead with a soul point status for the opponents. Volt már valami meglepi pick? Persze. TOP Sportsnak a színzaója az elég meglepi pick, mert az még nem volt a World-ön, se a plane szakaszban, se a main stage-en, tehát ez egy eléggé nagy meglepi pick, erre azért nem sokan számítottak, hogy itt színzaót is fogunk látni. A gold diff az 7308, jó ült lenne még esély, de úgy nem sok. Hát jó, de jó ultit eddig nem láttunk, a Skarner nem tudott eddig elkapni nagy playereket, az esti ulti kijön, az ki lett dodge-olva. Hát igazából aiming az, aki szépen lassan feedelődik. Most már stackjei alakulnak, 231-nél tart. 3 main core item megvan, de nagyon le van maradva, és hát valószínűleg nem nagyon fog tudni pókolni, hiába van meg az RFC-je. Ismét nem akarják túltolni, azt a topos tier 2-t se akarják annyira, inkább hazamennek ismét, megint bevásárolnak, resetelnek, kivardoztak, hoznak újra pinkeket. Yep. You gotta do him like that. Your quick wit still sharp as ever, is that? Mindenki az megy. I was going to say that aiming is playing a champion of all time. And this champion not only has great scaling, but also exceptional wave clear. And as our observers just highlighted, wave clear az jó vele, igen, azt tudja. Which is why you're seeing the progression of Top Esports' offense onto the base slow down. Because the reality is that it's very difficult to siege against an Orianna and a Smolder, so you're kind of forced to leverage objectives. The Baron is spawning in a minute's time, and it wouldn't surprise me, like you're already seeing Top Esports do it, suffocate the vision, and you're going to force DK into a situation where you either come and fight or you concede the Baron. A wave-et, mert igen, elég jó a wave clear. Tudják szépen tartani magukat, de hát most lesz a probléma. Most lesz a Baron fél perc. Szóval Sari, 2 perc, Kassantének ki kellett flashelni, viszont mennek tovább érte. Jaxnek van még flashe, de mivel a teleport kijött, ezért nem tolták túl a láthatatlant, mert nem nagyon van vardjuk D plusz Kiának, és biztos, hogy nem akarnak meghalni Baron előtt 20 másodperccel, tehát úgy mondták fel, hogy jó, ennyi elég. Tehát én hát egy üzenetet gyors megnézek. At the very least, not only did they get the flash there, but they actually bought time for a Moham to move in and get more vision around this area. So they got a little bit better vision. They have one more egy óra streamre egy kis vizet srác.
srácok, fontos hidratálás. Oké. Kéket szépen elvitték. Eső ulti kimegy topra. Ó, úristen. Nagyon szép. Nagyon szép volt. Oriannának ki kellett nyomni a flash, nehogy ott izébe találjon. Mondjuk nem tudom, hogy utána Krém el tudta volna nem pusztítani, de ez nagyon szép így. Szép volt. Aha. Pörög a ward fight. Nem tudják azt az egy pinket ott bedefelni. Húha, Smolder ulti kijött. Látták, hogy ott nincsen semmi. Fél perc múlva lesz a szól is. Mint azt nem érted, hogyha Jont szokták pikkelni, akkor a sót, miért nem? Teljesen más a két karakter. Jont mai nap bannolták az első meccsen, azért nem hozták be. Annak, hogy a sót miért nem hozzák. Mindjárt mondok neked erre egy egész pontos statisztikát. Van egy ilyen tök jó weboldalon, akkor meg tudjuk nézni azt, hogy Jont 15-ször pikkelték, 13-szor bannolták. Ebből 80%-os win rate van vele, mert 12-szer nyertek, 3-szor megvesztettek. Amíg Yasuóval egyetlen egyszer játszottak, akkor igaz, hogy nyertek vele. Tehát Yasuót egyetlen egyszer pikkelték és egyetlen egyszer bannolták. Ebbe a 14.18-as patchbe úgy látszik, hogy valószínűleg nem is meta, mert nem nagyon játszanak vele. Közben meg itt van a Soul Shari, ezt nagyon simán elviette volna a Top Esports, de nagyon szépen belopta a D+ Kia. Hessex. Shari belopva, 2 Shari ott van náluk. Kérdés, hogy még meg tud ezt szaladni. Kingen nagyon szépen ott még egy picit tudja húzni az időt. Smolder jön. Orinak már ott nincsen ultija, és még ki is tud flashelni. 4v4. Lucidot elkapják. Igen. Jackie már ott 6 lúba van, ott neki elég durva damja van, és hiába volt a 4v4, ebből nem tudtak semmit kihozni. Igen, jungler megvan, fél percig nincsen ismét smite, D+ ki a piros oldalról, így ismét a második baron is nekik megvan free-be, és a Smolder akarna idejönni egy picit stackeket gyűjteni, vagy valami, de nem fog odaérni egy ultit elnyomott. Ez már 300 stacknél tart, 30. percnél az teljesen jó, de azt mondták, hogy nekik a baron többet ér, a junglert kell kiszedni, és hogyha az megvan, akkor sima minden. Nagyon jól játszanak, az Esi nagyon szépen pozícionál, baron nagyon szépen bevédi, és itt nézhetitek, hogy ott for this angle in onto the backline here, while on the other side it's Kingen looking for the same thing, but Kingen is marked by 369. Mind a ketten flankeltek. Csak amíg hárman rámentek Krimre, addig a Jax meg a Cassant 1v1-ezett, tehát annyira nem jött össze a flank az Aurórának. Yeah, once you kind of overchase in a sense towards an Ashe, especially with the Brawn there, Brawn lands a single Q, the passive then gets applied, and Ashe is like, right, okay, I know this combo pretty well. Fogták a fejüket. Fogták a fejüket, viszont most ott tartunk, hogy ismét 2 percig van baron buff, mi azt jelenti, hogy 1500 gold pluszban vannak a baron miatt jelenleg. Megvan a 60 000 gold a Top Esports, ami azt jelenti, hogy már 8000 golddal vezetnek, beviszik a topos tier 2-t, ezt most gyorsan el tudják már tüntetni, és utána tudnak topon 4-en menni, minden ott tud menni. Azt mondta, Jax az boton kint van, és neki nincsen teleportja, tehát ez egy 5v4 jelenleg, vagy free-be tudja tolni a mides tier 3-at már a Cassant. Jax azt mondja, hogy nem foglalkozik ezzel, ő a botot fogja tovább tolni, akkor ez itt akár nagyba is lehet, mert Kingen csak splitel, Kingen nem is akar backkelni. A tier 2-t beviszi, és megy tovább. Lehet, hogy megy tovább, ez egy base race lesz, azt mondják, hogy jó van, a Jax az boton van, most backkel, még csak most backkel a Jax, addigra a Top Esports bement, Mohamot ki tudják szedni, ő meg is fog halni. Mondom, meg is fog halni, igen, ez elég sokáig bírta. Lucid is meghal, 5v3.
Topot bevitték, mindet bevitték, viszont mindenki lovos. Nem akarnak meghalni, nem akarnak fölösleges shutdown goldokat adni, inkább hazamennek. Krém azt mondja, hogy jó, hogy vissza is tud jönni. Kasszánté hazamegy, neki is mindjárt vesz TP-je, ő is vissza tud jönni. De nem, bocsánat, nem Krém ment hozzá, nem a 369. 3-9-es barát. Hazament, visszajön, TP-vel itt van. Azt hiszem az első meccsünk véget is ér. 5v3-ban ezt nem tudják ledefelni, bármennyit is szerették volna. A Jax próbált beugrani, ott voltak is. Szép. Jó, hát a Top eSports ez amúgy nagyon szépen megjátszotta, konkrétan majdnem hiba nélkül végignyomták, nagyon szépen játszottak. Ezek amúgy brutál jó meccsek, nagyon jó ezeket nézni. D+Kiának nem sok esélyt adtak, hogy... Nem sok esélyt adtak arra, hogy valamit hibázik a Top eSports, és ezt kihasználják. Mert nem nagyon volt hiba. Nem nagyon volt hiba. Kemény. Jó. Ez volt, srácok, az első meccs. Kemény. Még egy meccs fog majd pörögni. Minimum. Aztán lehet, hogyha azt ugye D+Ki lehozza, akkor meg ugye jövünk a harmadik mappal. Rövid szünet, aztán folytatjuk. Akkor én is addig gyorsan elmegyek. Megyek egy kört a lakásba, aztán jövünk is hamarosan. Ez egy jó meccs volt, ez tetszett. Első meccsnek azért elég kemény volt, de ez eléggé dominanciát mutatott a D+Kiával szembe a Top eSports javáról. Meglátjuk, hogy a szünetben tudnak-e valamit ezen változtatni, akár a pikkekkel, vagy akár a playstyle-jal. Hamarosan kiderül, mindjárt jövünk vissza. Red Bull gives you wings. You wish. In the dojo. You wanna head high? In the dojo. Ready.
Na. Vissza is tértünk. Fél perc múlva kezdődik itt a következő meccsünk. Ugye 1-0 a Top eSport csapatának a D+Kia ellen. Pörgött egy kis reklám, aztán mindjárt. Mert tovább, hát nem lett a végén jó Ori ulti, ahogy Dani, te írtad. Nem tudták ezt megoldani, de semmi baj. Elmentek egy kis szünetre. Hát ha valamit ott meg tudnak beszélni, hogy valami hibát észrevettek, hogy mit lehetne éppen másképp csinálni, aztán meglátjuk, hogy mit tudnak ebből kihozni. Most egy másodpercén itt átváltom a képet, megnézek egy dolgot, és akkor utána itt visszaváltunk. Igen. Meg akarom nézni azt, hogy van itt egyszer egy ilyenem. Itt kellene azt megnézni, hogy ez igen, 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 és ott van. Aha, ezt akartam megnézni, jó. Akkor ez így tökéletes. Ezt akartam megnézni. Szuper. Oké, na jó. Ezt egyszer bezárhatjuk, ezt is bezárhatjuk, ezt pedig itt visszanyithatjuk. 1-0 az állás, és nézzük a kinti elemzői asztalt. Shox, Jet és Emily. League of Emily. Ez jó név. League of Blyy. Ezt kéne nevezni magam? League of Blyy-ra. Hát már nem csak ez a fő game, tehát ez már nem passzolna. Micsoda izé. Szemsminkje van. Ez kemény. Ki lett pingálva. For them, right? You have this scaling composition. You want to get the smolder through the a worst pikkek a part bannok of that háttérbe. initial laning phase, right? You don't want to go up against that Ash Braum. So I actually thought, like, in terms of understanding from the point they load into the game, this composition, it was a really nice look from D+ compared to some of the compositions we've seen them bring out at this tournament. Kéne egy olyan statisztika, hogy a Smolder, amikor AD carrynek megy, ott nyer többet, vagy Miden? Szerintem Miden többet nyertek eddig Smolderrel. So I actually thought this was a really close game because I do agree that the DK composition outscales, and there was a few like breaking points in the game that if they go a little bit differently, I think like the threshold of the comps just switches and DK would have ran away with it. And those like thresholdy fights continued to happen throughout the game. And the biggest one was the bot lane turret failed defense where they effectively got aced and lost a turret. But like that's a situation, like everything that even led up to that moment was pretty hotly contested. We're going to pull up this clip right here, and you can understand why they don't want to go down 2 turrets to 0, and they have a ward behind, so they think they're going to pull off this jó kis teamfightok voltak itt boton. Minden, öten ide jöttek. 5. 5-en ide jöttek. Azt mondták, hopp, ezt megfájtolják. A többiek meg az a baj, hogy ott le voltak maradva, és ők átúra jöttek volna, de az már késő volt. Szegény Orianna, mint az sajnáltam. Esélye nem volt ott semmire. Was kind of something that I like to call the TN special, which is they go for the 6 grubs, right? He immediately recognizes all of the még a szünet volt, még valamit dumálnak, a replayt nézegetik. Takes that second Drake in the fight, which cuts DK's Drake stacking because they got first Drake. And then on top of that, top eSports, so after getting both of those neutrals, go into this fight, then get Rick later, and that really kint is az van? Kint nem olyan székek voltak, vagy ott. Hát, hogy ide az kint is csak annak, hogy legyen. There's a lot of little things that even happened before that. Like at the tail end of that clip, you could see how TES's bot turret was like a couple of hits away from being down. I almost feel like if DK could have killed that turret, they would have been much more okay going down 2 turrets to 1 rather than 2 turrets to 0 because their side lanes at that time didn't have a good way of getting prio. But even another small thing is at the start of the game, the fact that the lane swap could have gone a little bit better for them. They had like a 50-second dive where they ended up losing both of them because Rel didn't get level 2 before defending. Egyre beletszorok mikrofonban, most nézem, tudom, hogy becsúszkát, sorry. Make me very curious for how DK will respond in the next game. Yeah, it's kind of like the knee-jerk reaction would be, more of the same, but that's valamit változtatni well, yeah, exactly, because DK, I just don't know how they're going to respond. But you hate this. Well, no, I hate Jax. No, I like this. Oh.
I like this from DK because I think that game was really close, and I think if they defend the swap better, I think if they don't make that double TP play, nem tudom én, ez a Jackset itt a Vercen. Even like okay, nem we értem. had the last fight too, right? Yeah. Where they stole the Drake. So this is what almost worked, in my opinion, for DK. And this is, I know it's a little bit weird because ez konkrétan még amúgy 4v4 is volt, tehát amúgy ez tényleg nagyon szóklóz volt. Ott egyedül Krém volt az, aki túlvállalta, és Skarner úti elkapta. Bam, le is dúrták, és így nem tudott kijönni, hiába flash-elt, hiába heal-elt a Braum. Ez kevés volt, és nézd meg. Jax barát, az meg kevés volt ide, de az a flash amúgy szép volt. Yeah, and I mean, I think that is why I'm super curious to see what draft comes through for Jax az leragadt fightolni. now that they're going to be going into it. Aurora meg bement fightolni. Right? I want to see what their blue side draft. Hát damja volt, de because again, az túlvállalta pont. Az esélynek majdnem egy perfect meccse volt. Smolder barát meg. Ez stekkelődött, de nem tudott beérni. 16-ot, ha ki tudta volna még defenni, akkor azt mondom, hogy jó lett volna. Szia Ritsu, hali. Jaxnak a statisztikai eddig 2 meccset nyertek, de mennyit lúzoltak? Hát előbb megnéztük, valami 10 valamennyi, de mindjárt megmondom neked, mert amúgy itt van előttem a statisztika. 9-szer hozták ki, 2 win, 7 lose. 20%-os win rate van vele. 22. Maradjunk ennyi, hogy az nem olyan jó. Ready. They are, and I love when Captain Flower says Jackie love, so I hope he does it again in this game. Wow. We'll see if I get the opportunity. Here's Shox. If they play like they did in game number 1, I'm sure that I will. Top Esports had a hell of a performance to start off this best of 3. They are now 1 game away from qualifying for the quarterfinals, from booking egy meccset nyernek, tovább jutnak a következő szakaszra. Mint harmadik csapat, yes. And it will be the last time they did that was back in 2020. Right, when they end that awesome quarterfinals against Fnatic of the World Championship. So yeah, Top Esports very eager to get back to the quarterfinals at Worlds and to regain some hope for the LPL. LNG's already up there, but we're not going to hesitate. We're going to jump straight back into draft. Yeah, I mean, I think hát ez gyors volt, akkor egy mindig is a draftra. Hát kíváncsi vagyok, hogy most lesznek valami durva nagy változtatások, vagy nem. Are not happy that they have 2 teams in the 1 and 2 mark, so Top has to do their part and look to advance. All right, let's hop back into Champion Select, powered by Omen and HyperX. Akkor megtörtént a csere, ugye, most a D+ Kia van a kék oldalon, a Top Esports a piros oldalon. Renekton, Rumble, Vignár, azok instant kipörögtek. A DK fog bannolni egyet. Renekton, Rumble, Jón, talán egy Jónt bevállalnak oda a végére. Az előbb is instant azzal kezdtek a bannot, de viszont most ugye lehet, hogy ők akarják elhozni, mondjuk Showmaker nem játszott még vele. Nem tudom, de lehet, hogy Showmakernek akarják most a Jónt elhozni. Szia Buki, hali. Nincs hogy milyen volt a napod. Kirakták Jack Love-nak ugye az S-sét, mert hát eléggé perfect meccset játszott vele. A DK fog bannolni, bocsánat, a Top Esports fog bannolni. Hát a Gnarvi az mindig kirakja, most ott a LeBlanc, Kajsa, Orianna, nem tudom, hogy ott mire akarnak rámenni. Maokai, egy teljesen más sztori, ami hát például azért is érdekes, mert Lucid mondjuk az 5 meccsből egyszer játszott vele, valami másra építenek, és akkor ez van, ezért nem bannolták Jónt, mert Jón az náluk van, mert ugye first pickek és el tudják hozni. Jón ellen behozzák Aurórát, de hát Krém játszott már vele 2-szer, most lehet, hogy harmadjára is ő kapja, de el is mehet topra is amúgy. Tián is szokott szkárnerezni, ahogy az NB-be. Ugye Lucid is ugye nyomta, tehát most ott van a Skarner, és ott van. Megint ott van a Jax. Én ezt nem akarom elinni. Nem unják a Jaxet, megint behozzák. Hát ha nem hiszik el, hogy ez egy ilyen átok, hogy Jaxet csak lúzolni lehet. Ott van a Jaxünk ismét, Seju ment az erdőbe. Lucid Sejuval itt még nem játszott. Nézzük. Akkor Krim fog menni mindenképp Aurora midre. B69 Cassante topra.
És akkor igazából a botlane maradt, ugye az X-et kirakták. Ugye aiming. Nagy X király. Legalábbis próbálkozik vele, de nyerni még mondjuk neki itt nem sikerült vele. És akkor egy hát support vagy AD carry ban fog következni. Ugye top e-sport fog valakit kirakni, hát nem tudom. Rel, Braum. Annyi Braumot nem fogják, mert az S-ban az már ott van. Akkor oda az már nem kell. Kajsz, akkor egy másik AD carryre mentek rá. Kajszát itt aiming még nem játszott, de hát az is ilyen félig meddig. Van AD meg AP damage, az egy ilyen mixed damage történet. És akkor itt a Poppy ban mellé miért fog érkezni? DK-tól. Ó. Mégis van még egy support bandunk, ott nagyon rámentek. Renátát is kirakták, és akkor hát nézzük a pikkeket, hogy JackieLove mit akar hozni. Hát Jhin, MF, ezt a kettőt látom a szemem előtt. Ugye az Eshi az ki van bannolva. Aha, Renátát elhozza Meikónak, viszont hogyha azt elhozzák, 17 win, 15 lose, az mondjuk azért nem rossz ott a ránél. Nézzünk, aiming. Ki van bannolva az X? Smolder az bent van, nem tudom, meg akarja próbálni még egyszer. Vagy azt mondják, hogy ezrilezni fog, és akkor ő tudja tartani a lényt egyedül, és ma el tud menni rómolni. Nem, itt is még ráhozzák a Leonát. Két support, akkor most maradnak itt az AD carryk a végére. Ott is van az MF, Mohamnál. Mármint aimingnek kihozta. Aiming itt még nem játszott vele. Mindjárt megnézzük, hogy játszott-e Moham Leonát itt az elmúlt időszakban. Nézzük. Moham játszott Leonát, és aiming is játszott MF-et a LCK regionálisba, az amikor 5 meccsük volt, és amikor a Summerben 56-ot játszottak, akkor igazából a Real után Mohamnál a második legtöbbet játszott karakter az Leona volt, és aimingnél meg a harmadik legtöbbet játszott AD carry az MF, tehát azért itt van benne tapasztalat, és akkor ott ugye Real mellé fog érkezni egy AD carry, ami pedig mi lesz JackieLove-nál? Kalista? Kalista. Be is redizett, nem gondolkodott rajta sokat. LPL Summer ideje alatt egyetlen egyszer nem játszott vele a 46 meccs alatt. Ott Ezreal, MF, Senna pörgött leginkább. MSI-ra már hiába megyek, mert az már nagyon régen volt, ott biztos, hogy teljesen más patchen játszottak, tehát az fölösleges nézni. Hát Kalistával mostanában nem játszott itt, de hát valószínű neki nem lesz ezzel itt probléma, hogyha egy kicsi kimaradt, akkor ugyanúgy nyomja tovább. Hát, érdekes. Érdekes itt, hogy nézem a kettő csapatot. Valamiért a Jón felé húz a szívem, ahol ott van a Jón, azok ott azért elég jók szoktak lenni. Főleg, hogy ott van egy bombó kombó, bemegy egy jó Seju ulti, de előtte mehet egy jó Leona ulti, és arra az egészre rámegy egy MF ulti. Hát a DK-nek, bLYYYPLAYS-nak ezt jól lenne meg tudnák nyerni, és akkor 1-1 a sztor, és akkor megyünk egy harmadik meccset is. Kíváncsi leszek rá, hogy mit hoznak ebből el. Nice, hát jó, hát good luck, have fun. Mert itt a második meccs, és puddingunkat benyomtuk, ilyet egy kis vidászok, aztán pont be is mennek. Az előző meccsben volt lane swap, valószínűleg szerintem itt is lesz. D plusz ki a wins. Champion. I played a Ball Bear top game the other day. I was like, this sounds fun. I was playing against Aurora. It wasn't fun. Kinek szurkolok? Hát, hogy őszinte legyek, a D plusz Kia már a Kia miatt is közelebb áll a szívemhez, mint a Top eSports. De hát itt ugye a világ negyedik legjobb csapata játszik a 8. ellen, ugye a Top eSports a 4., a D plusz Kia a 8. Ugye az első meccsen amúgy nagyon durán dominált,
a Top eSports, tehát végig az elején már átvették a vezetést, 1000 volt, 2000 volt, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, szerintem 10 is volt a végére, tehát elég durván játszottak, szinte hiba nélkül, és itt is, ahogy látom, itt lesz egy jó elkapás. Oho! Az belefagyott a falba konkrétan. Nem tudom, hogy ebből hogy tudott amúgy kijönni. Hogy a fenébe jött ez túl? Ez kemény. Az nagyon kemény. Szép, ügyes volt. I'm curious if this is enough crowd control to deal with the Yone. Because I agree with your point about how Aurora's ultimate can be an effective tool. Most érted, de látni, hogy 0-1 mindjárt sírsz? Hát igen. Akkor én már tudom, hogy te melyik csapatnak szurkolsz. De itt a blyyynak azért nem tudom, hogy nekem jobban tetszik a kompja. Szóval meglátjuk, hogy játsszák meg. Hát nem, mégse volt itt lane swap, minden marad a régi. Viszont hát blyy már egy annyival biztos, hogy vezet, hogy Top eSportsnál nincsen flash a supporton. There's so many ways to play around it for the Yone. You know, if you're thinking about like playing into a rel, like, oh, just stand on your AD carry, and then when he goes in, stun him. But then all of a sudden, Q3 knocks you up. The ulti then knocks you up. Erre leszek itt kíváncsi, hogy itt ebből mi lesz. Hú, ott Krém ott nagyon durja a damot. Szépen level 2-es lesz, Showmaker itt egy picit le volt maradva. Majd most visszajön. And so it can be really difficult to deal with the champion even when you draft for these intelligent choices, which I agree, CC is kind of it. Now we're seeing push be gained by DK in both top and bot lane, which is a little different from what we saw in the previous game. Szépen lassan mindenki farmolgat a saját kis tempójában. De junglerek fogják eldönteni, hogy hol lesz fight. Nem hiszem, hogy 1v1-ben itt nagy fightok lennének amúgy. És a meccs sem volt Ziggs draft. A srácok nagyon nyomják, ez várjál meg itt Leon a barát, az meghalt. Picit túl bement, kapott egy turret hitet, hiába flashelt ki, az már sok volt. Unlucky. Igen. Hoppá, és viszont minden nagyon szép ez a... Aha, jaj, de gyönyörű, nagyon szép, pont meg lett, szép. Szedték Krémnek a flashét, Showmaker kapott plusz egy killt, az neki ott teljesen jó. Jax az érdekes, hogy topról jött le, nem is a jungler gankelt, a topról. Betolta a topot és lejött, ez szép volt. Na, tehát első meccsen volt Ziggs draft, én azt mondtam, hogy nagyon nyomják, én még egyik legjobb Ziggs játékos, rengeteget damol, egy hosszabb harcolat nem teljesít, jó, hogy nincs hardékeri. Kérlek szépen, Ziggs az ki volt bannolva. Tehát ezért nem ért egy szóba. De valószínűleg úgy hozták volna. Mert én is pont azt néztem, hogy aiming azért nagyon nyomja vele. Igen, tiltsák és akkor nem tudja elhoznia. Hát pont néztem azt is, hogy oké, hogy hiába hozott kétszer Ziggs-et, azért kétszer vesztettek vele. Tehát hiába működik az a bot lane, nekik eddig nem jött össze. Közben itt most minden egy picit sokan lettek hirtelen. Boton az AD carry-ket ott hagyták, midre bejöttek 6-an konkrétan, de nem lesz nagyon itt semmi, mennek vissza, 5 perc. Miért tartunk mindjárt. Örök a sárkányhoz a Vision. Probably not going to be some for a while. I mean, the trading in general between these two, it's going to be a pretty even lane state. Mindjárt megvannak a midesek topusok level 6. Yeah, one of those tough ones here in League of Legends, but honestly a very even early game. 5 minutes in here. Boton nagyon akarnak fight-olni a full HP-a. 40% HP-en, melyik úrnak van flash-e? And look at that, the mind games from Mako. Procs the Q, threatens the flash, and aiming says I have to respect this, I'm gonna flash away, meaning both sides. Szépen kiszedték Amynek a flashét. Kellett.
Really smart play there from Mako, steps forward, forces the summoners, and now MF is going to have to get out of that lane, so they're actually going to send MF up towards top side, potentially look to try to play towards those grubs. Érdekes. DK did give all of those Annyi volt meg pörög Lane swap 6. percnél. Hopp. Nicely done there, stopping Cream's Szép. recall. And look at the wave. The wave is so screwed for Cream right now, but he doesn't have flash and he has no TP, so it's very difficult because that's actually stopping his recall to try to fight for grubs. So Szavazaki, hali. Na nézzük. It's funny because if you were to Vagy graboknál lesz-e fight? Aha. the gold would be very similar to what we saw in Bam. game 1, where Egy megvan the only Lucidnak. advantage that d+g have in terms of gold was from that mid lane, and DK have done a great Azt job mondta, of többet playing köszönöm around szépen, nem showing szeretnék, that ennyi elég phase, volt but now neki. there's a brawl around the grubs. Top eSports átveszi ezt, viszont megérkezett a d+g a 4 emberrel. Cream picit le van maradva, viszont elkezdik a fightot. Jón is már 6-os. Mindenki ugrik befele, showmakerre nagyon akarnak menni, nem tudják kiszedni. Viszont lefagyott a kép, nem látunk semmit. Visszajöttünk. Jónt elkapták, Mohan meg fog halni. Nem tud meghalni. Egy HP-val szinte túléli. Tian meg Mako is nagyon lovasan próbál visszamenni, mindenki low HP, és Creamnek full van a HP, viszont nincsen manája. De a végén autoattakkal nem fogja tudni leütögetni Lucidot, és Lucid ki tudott flashelni. Nem tudom, hogy itt mi volt ez a lag, de hát ez elég kemény volt. Wow. Erre most kell nézem a chatet, hogy itt laggol. Igen, itt laggol, mert ők is mondják. Ott valami, volt oké. Akkor nézzük, Zeki. Blyy, te most Logitech partner vagy? Lehet kérdezni már, bocs. Igen, én Logitech partner vagyok. Logitech perifériákkal nyomom, sőt, még ez a mikrofon is Logitech-es, amiben hallott, hogy beszélek. Yes, full Logitech periféria partnerségem van, igen. The problem is then Tian needs to run away, Moham is tanking up with the W active, the top esports realize they need to disengage, and this is the slight overforce. Ez kemény volt, viszont a top esports jobban jött ki ebből. Ja, kíváncsi vagyok megnézni ezt a gold leadet, hogy mennyivel vezetnek, de szinte jelentéktelen mennyiséggel. Az még nem olyan sok. Viszont ugye aimingnél van 2 kill, ugye a másik oldalt Creamnél, tehát itt igen, az egyik az AD carry, a másik az AP carry kapja a killeket, ami amúgy azért teljesen jó, a junglereknél is van 1-1, meg ott még a Relhez is érkezett egy. Always have the extra ability to tunnel through these walls, get some creative gank angles, but Lucid is hanging around here too. Could be a full-on 3v3. Oé, kikanyarodik. Mindegy, Sejuani itt van. Le lett vardozva, mondjuk neki is van ultia. Azt mondta, hogy ennyi volt. Mind a két jungler ugyanott van, ha nincsen fight, akkor mennek vissza farmolni. That he would have enough gold to actually get his item, but apparently not quite yet. We are, of course, only 9 minutes into the game. Dragon's still up. Showmakert akarják elkapni, de bőven ki tudnak jönni. 9 percet, amúgy 8 kill van, igen, az azért elég kemény. Logitech Pro X-ről mi a véleményed, hogy ha volt, mert de Alienware volt, ha jól emlékszem neked. Most Predator HyperX GL&HF ami kicsiek is volt, és oda van. Eltört, meg minden megfosztik a bőr. Hát ez nem hangzik jól. Nekem se az Alienware-es és se a Logitech-es füleseim nem hámlottak még le. De nem tudom, hogy mire vagy kíváncsi, de olyan probléma nem volt. Közben Jackie Labra nagyon szép volt a kombó, viszont nagyon szépen ki tudott flashelni, és nagyon jó volt a cleanse. Ki tud jönni, és túl tud jönni, viszont nagyon sok turret plate-et el tudnak majd így vinni. Ez egy nagyon szép fight volt. Viszont nem lett belőle kill. Kis XP-t kapnak, kis goldot kapnak, be tudják pusolni, plate-eket is el tudnak vinni. Szép volt. Igen. Ahogy az MF-nek majd meg lesz az első item, akkor már azért többet fog sebezni az ulti. Közben a flash-ek kipörögnek mind a kettő részről, és Kassant 1v1-be megette. A Jackson mi nagyon nem jó, mert hogyha megint
megint ugye a Cassant erősebb lesz, akkor ott nagy probléma lesz. Látszik a Cassante ledudálja azt a Jaxet, itt is meg, hogy az előbb is, ugye ez volt. Na, tehát a kérdésedre válasz, hogy a Logitech Pro X füles az nekem volt ilyen vezeték nélküli, és teljesen jól működtek. Igaz, 3 éve még nincsen meg, de szerencsére jó a hangzása, jó a mikrofonja, egész jól bírja a wireless opció is közben. Itt meg egy brutál nagy 4v4-be vagyunk, Jackie most már nem tudja túlélni egy HP-val, az a Skarner ulti nagyon szép volt, csak már nem tudta senki lekövetni. 3-3 a Voigrabok állása. 1-1-es csere volt. Sőt, nem is 1-1-es csere volt, bocsánat, csak Jackie Love halt meg. Logitech Pro 1 úgymond jó. Azt is használtam, azzal sem volt semmi probléma, igen. Még streamerek után veszel fülest? Hát ez egy jó döntés, igen. Sima 1-essel kezdtem, aztán utána jelent meg a 2-es, ez meg már a 2-esnek az új verzió, ami nálam van. Them falling behind is going to be a problem as DK, they're in a comfortable spot right now. We talked about the scaling threat they have. Tehát nyugodtan nézhetsz róla a YouTube videót is. De mondom, én használtam. Akkor aztán még nagyban a PUBG pörgött. Hallottam is benne jó mindent. Mondom, a mikrofonja is nagyon jó, az képest csak egy fejhallgatóról beszélünk. Hát ja. Na nézzük, TM megérkezik topra. Hát itt nem csak TN érkezett meg, hanem Meiko is, meg még oda érkezett Cream is. Hát igen, így showmakert azért el tudják kapni. 4v1-ben azért nagyon szépen kidájvolták. Esélyük, vagy esélye nem volt szegény showmakernek, mert wardjuk nem volt azon a részen. Top eSports nagyon szépen azt a kék területet körbe wardozták. És azt topot, turretet még nem akarják bevinni. Igen, de szépen lassan kezdődik megint az 1000 goldos különbség. Szia Mr. Masszák, hali-hali. Ez aiming is érkezik a mides plétekre, de jön Tián, ott megmenti az egészet. Ajjaj. Ajjaj. Leona annyira nincsen jó helyen. Aiming érkezik. Az egy nagyon jó ulti. Úristen, mekkora bombó kombó. Vissza lett ugorva Creamre. Ez akár jó is lehet, viszont nem, Lucy nagyon szépen ki tud jönni, Aiming oda is megérkezik. Lucynak van még, jaj, de gyönyörű szép, az az egy ward, nem tudom, láttátok, az az egy ward mennyire jó volt. Aiming ott van, le tudja vadászni, a kill nála van, Lucy próbál menekülni 1 HP-val, Tian ráflessel, az megvan, és 1-1-es csere lett itt ennek a vége. De mennyire szép volt, hogy a Creamet elkapták topon. 14. perc, 14 kill. Elképesztő, hogy milyen adok-kapok van. Hull ugyanaz, minden ugyanaz, a gold ugyanannyi, a kill ugyanannyi, a turret ugyanannyi, a plate nem ugyanannyi. Ott van egy kis 375 goldos különbség. And then even though they thought they caught Lucid out, they also didn't have enough damage. Jackie is very far behind right now. And Top Esports going for these skirmishes. Nézzük, mert ez meg műanyag az egész, azért kérdezted, mert csak 91 decibel tud, ami meg van 115 decibel. Hát az mondjuk számok alapján ott azért van egy kis különbség, de hogy most ez a decibel szint, ez mennyit számít, ezt nem tudom, de hát vannak külső programok, amivel tudod még emelni a fülesednek a hangerét gond nélkül. Az egy ward, ami nagyon szép, gyönyörű volt, és brutál volt az összes ultitől. Szép. A botos turetet bevitték, Curse turet megvan, Top Esportsnak 1000 goldal így már vezetnek is. Az 1700 AD carry lead, az remélet hasznos lesz. Hát, az MF azért tud pörkölni, és hát kell is, hogy pörköljön, mert
Hát ez a Cassante az nagyon kemény lesz. Igen, ott a AD carry picit megszaladt, meg ugye a topon is ott meg van szaladva a sztori. Most is gondolok azt sokat, hogy írjál le, de ezzel nem kell gondolkodni, bármikor írhatsz nekem ilyenekkel kapcsolatban. Hoppá, közben ott be lett lopva. A kis herádoska itt 5v5 van, mindenki itt van. Showmaker 1 HP-val ki tud jönni. Top eSports megnyeri ezt a teamfightot ismét. Menekülni kell Mohamnak, Kingnek, Aimingnek is. Útjuk már nem nagyon van. Ez itt ennyi. Ez itt ennyi. Ismét egy 2-3-0-ás csere, bocsánat, 2-0-ás csere. Showmaker viszont hazament és jön vissza, ez még egy jó fordulás lehet, de nem lesz elég damage. Ez így van, Zeki, ez így van. Yeah, we'll see if he can actually make it all the way there. It also might just expire. Cream. Oh. It hit the curb, unfortunately, and it will. Hát, ez nem fejel ott egyet, mi? Fejel? Így, mert nem fejel. De azért rájutott kettőt. Ja, Szeki, ne vicc, itt nincsenek ilyenek, hogy izé rossz kérdés. Bármikor bárki írhat mindent. Szívesen válaszolok, meg segítek mindenkinek. Igen, hát az ember pulti kipörgött, de pont nem ért el az embereket, az volt a baj. Mindenki egy picit odébb ment. Igen, ott azért 5 között ott bent volt, de a Showmakert nagyon szépen ledúrták, ezért ott esélye nem volt, viszont itt Creamnek kell menekülnie. 2v1-be van, Cassante is megérkezik. Íme nem kell menekülni így, mert ők kergetik a DK-t. D plusz Kia, megint itt 3 van itt a kékektől, és 5-en vannak itt konkrétan topon. Mohamot elkapják, el is tudják vinni egy picit, flash-e nincsen. Jaj! Hopp, ott is van az ulti, hátrahúzzák, 5-en vannak ott, és ott már le is tudják vadászni. Kinek adják a killt? Creamnek. That was a lot of CC required. It's just like, we will hold you here until all of your resistances wear off. But they eventually find the kill. Bear in mind that the dragon dropped eventually in all of that. The first Szóval az a baj, hogy most már megint 2000 gold különbség van. Ahogy itt mindig ránézek arra a gold különbségre, 1000 golddal itt a Top eSports el tud menni. Konkrétan az előző meccsen is az volt, hogy 1000, aztán 2000, aztán 3000, aztán egy kicsi, nem tudom már hanyadik sárkány, akkor az első baron. Tehát szépen lassan játszanak, próbálnak minél kevesebbet hibázni, és nagyon jól játsszák meg itt ezeket a fightokat. Közben Mr. Masek. Az egy nagyon jó kérdés, Mr. Masek. Én ilyen nem találkoztam még, tehát erre így hirtelen nem tudok válaszolni. Rá kéne keresni a hibakódra, vagy a error üzenetre, biztos, hogy van másnak is ilyen problémája vele, és biztos van rá megoldás. Yes, you have the mixed damage from Jax and Yone, but it's still massively favoring physical damage overall, and this guy is just built to endure that. Yeah, and it's so many auto attacks, you know, between these champions, right? And Tabby's are just going to be able to straight reduce that. You can see the armor is starting to get stacked up here. Igen. 1000 gold különbség. Van még mindig ott az AD carry-nél, viszont már ugye a junglernek a topnál is ott ugye 1500 van a túloldalon. Kárner az eléggé durvának kezd ígérkezni, meg hát a Cassantéről is beszéljünk, hogy bevásárolt már full armorral, ott van a Gauntletnál, ott van a Tormél, és mivel nincsen semmi AP damage D plusz Kiának, ezért ez annyira nem néz ki jól nekik sajnos. Nézzük, sárkány 230. A pillanat, hogy másodperc türelmet kérek tőletek, gyors megnézek egy dolgot. Yeah, I mean, it's so difficult. And honestly, you know, from the position that 369 is in, if you can just trade ults with him, it's honestly really, really good. Because Yone without that ultimate, I think it's going to have a really hard time, you know, showing up to these team fights and threatening backline. As long as Cream not threatened. Tehát ja, Mr. Masek, ezt nyugodtan Discordra is bedobhatod a kérdések szobába, aztán ott hát tudunk többen segíteni. Az egy kérdést oda biztos, hogy megérhet. Több szem többet lát, ugye?
Na, GL&HF megérkezik midre, de nem meri tovább tolni. 20 perc van, ugye Baron leérkezett. Igen, ez eléggé adok-kapok ez a izé. Ahogy változnak a gold különbségek, meg a objektívek. A lot of players actually like to kind of play around, this area where you're kind of playing in there, and if the other team ends up face checking in, you can be kind of setting up their forward trap, have an MF come out over the wall, that kind of thing, which I think it's the most interesting of the pit spawns, honestly. Definitely had some cool opportunities. Top esports still up about 2000 gold right now. A világ negyedik és a 8. legjobb csapatának a mérkőzésére érkeztél, egy BO3. Az első meccset megnyerte a Top esports, akik most a pirossal vannak, nekik még egyet kell nyerni, és akkor ők fixen tovább jutottak a világbajnokságon a top 8-ba. És a d+k, hogyha ki fog kapni, akkor 2-2-be lesznek, és a következő meccs fogja eldönteni nekik, hogy éppen most tovább jutnak, és ők is top 8, vagy veszítenek és kiesnek a világbajnokságról. Hát az első meccs amúgy a Top esports konkrétan majdnem hibátlanul játszott, és nagyon szépen elverte a d+k-et. Ez most azért szorosabb, és még ez a második meccsünk még csak itt, és azután majd lesz még egy teljesen más BO3, hogyha ez ugye itt véget tud érni. Itt most Mikónak szedték ki a flashét, nem volt rossz. 15 másodperc múlva lesz ugye Infernál Sari, oda próbálnak felállni, és akkor nézzük a teleportokat. Minden 4 TP-s karakternél van TP, tehát valószínűleg, hogy ezzel fognak játszani, ezt a TP-t elnyomják. Próbálnak minél jobb vision csinálni ide. 4-en vannak itt miden. A Jax az még most megy haza, Aurora még tolja a topot 1000-rel. Sarit elkezdjük szépen. Érkezik Krém topról, de úgy látszik, hogy nem fog teleportot használni, csak simán elviszik az egész sárkányt. d+k nem nagyon tudott hozzászólni, ugye Sarik állása egy-egyre változott, Lucidot kellene onnan kiszednie, Flash kipörgött, nem tud kijönni. Lucid brutál mód le lett vadászva. GL&HF hátulról próbál egy jó flankelni, nagyon szépen Showmakerre a világ összes damage-ét rátolnád át, aztán meg megérkezik a jó ulti, aztán ott ki is tudta szedni, és hát amúgy ez egy elég durva csere, ha megnézzük itt konkrétan 4-3 ellen, nem olyan rossz, de a Top esports ismét egy picit jobban maradt. Boton Cassante tud tovább tolni, Aiming tudja bevinni a midet. Kemény. Ez elég durva teamfight volt itt ismét, wow. De ebből is jobban jött ki a Top esports. És még ugye a Sarit is elvitték. Ilyen szegény Lucid volt az, aki ismét ott. Egész jó volt a dodge. A Rell is visszahozta. GL&HF itt oldalról. Dammol 1000-rel. Beszívta a supportot, hogy ne egyedül legyen. Melyik ott van, de Kingen is érkezik rá. És akkor Showmaker volt az, aki ott puff, be tudott ugrani, és ott brutál nagyot ott robbantott. Aztán is meg elfogytak. Aiming is jön. Kemény volt. Valami LoL-ban bármi magyar érdekeltség? Hát annyi magyar érdekeltség van LoL-ban, hogy van egy magyar hivatalos kaszt. Az eSport 2 csatornáján lehet nézni, meg vagyok én, mint hivatalos magyar egyedüli co-streamer. Ezen kívül se magyar csapat, se magyar játékos nincsen, és ennél többet nem tudok sajnos erről mondani. Hát ugye van a magyar Riot dolgozó, de ugye az ide nem passzol, tehát annak sok jelentősége nincs itt a világbajnoksághoz. Viszont itt a Baronnál egy brutál nagy fight van, viszont most jelenleg lehet, hogy jobban néz ki a d+k-jának. Tia is meg lesz, az a Jax beugrik, hoppá! Meg is lesz a 3-5-ös csere? Meg lesz. Nem lesz meg, mert Krim ki tud menekülni, és ez nagyon szép. Jón megérkezett. Az MF Dim is megérkezett. 3 itemes MF ott van. 6-1-5-ben van, 2000 golddal vezet. Az MF azért elég kemény, és azt hogy az ultiát itt kicsit nyomta, és el is kezdik azt a sárkányt. Ugye 20 másodperc, amíg Tián tud éledni, és nagyon durva, de ki szedték a flashét. Hát ez egy nagyon szép Baron fight volt. Ezt konkrétan lefightolták. Top esportsot lekenték. Jungle nincsen.
Szép volt. Mindes a topos, meg az AD carry elvitel, nem is kellett nekik ide smite, viszont ez így nekik nagyon jó, mert 4 emberen van baron. Ezzel vissza is vették a vezetést. Na nézzük ezt a teamfightot, showmakert kell nézni, itt van jobb alul. Még nem ugrik be, még mindig vár. És akkor ott, mindenki is ott van. És a végén, a legvégén érkezik meg. Nagyon szépen ott kívülről kitáncolt, beultizik, és ott még krémet is fel tudta dobni. Szép. Igen, aztán a TES kell folytatniuk, hogyha nyerni szeretnének, ez így van. És attól vagy amúgy igen, itt a Jón az 1800 domolt, csak itt az MF volt az, aki top domot kitolt. Aimingre fog egy olyan durrán all-in rámenni a top e-sport csapatától, hogy az öröm lesz nézni. Aimingnek nagyon fontos lesz pozícionálása, mert ugye neki most nincsen flash-e. A good game here for Jackie Love. 5 deaths now on the Callista. Good focus from the DK carries, diving him over and over again. You can see the damage recap from the previous team fight. Over 5k for aiming on the Misfortune. Doing exactly what he needs to do, being the cannon for this team. You can see your goal difference over time was is vették a vezetést 1500-zal. Egy baron fight és egy baron miatt. Nem rossz, nem rossz. Ó, milyen jó izé, grafika van ott jobb alul. De jól néz ki. Ajaj. Lucid. Nincsen flash-e. Kijön a Lenona ulti. Kijön a Seju ulti. Piára még nincsen elég damage. Hoppá, viszont Mohan beugrik. 1v4. MF ulti kijön, de nem tudja meg... Ej, pont nem fog ilyen meghalni abba az Ignite-ba se. Mindenki túléli. Mindenki visszamenekül. Hú. Igen, 3 ulti kijön, 1 ultiért cserébe. Hát ebből top e-sports amúgy jobban kijött, mert ultijuk benn maradt, és még túl is élték. Viszont nekik nagy lehetőség, vagy sok lehetőség nincsen jelen, mint fél percig. Biztos, hogy a D plusz Kia fog dominálni. A baron buff miatt ugye a véveket is jobban tudják tolni. Most sárkányra a top e-sports nem fog odaérni, ha csak nem izomból oda szaladnak, de ők azt mondják, hogy hopp, ők bizony izomból oda szaladnak. Lucid kijött, Lucidnek van smite-ja. Kérdés, hogy be akarja menni, de nem. Nem akarja belopni, ez még csak a második sárkány, azt mondta, ez neki egyáltalán nem prio. Ennyi. Átadták azt a sárkányt, 2-1 a sarika állása top e-sports csapatának. 2500 gold diff van boton, és 1002 miden, azért az eléggé durva. Főleg úgy, hogy tényleg 1500 golddal B plusz Kia ugyanúgy tud vezetni. 16-os a 13-as ellen, azaz, hogy AD carry között az tényleg rengeteg, az nagyon rengeteg. 3-as ultia van az MF-nek, az azért elég nagyot fog csípni, hogyha most már pont úgy tud damolni majd, hogy egy jó ultiban ne csak Tian legyen benne, aki pont ki tud menekülni, mert ott tényleg az aiming ulti az ott már nagyon fájni fog. There's no way Callista can do anything against this Jax. And while the terminus has now been completed for Jackie, though, the question is it enough? On paper, I would say no, but... Közben szia Hunter, Hali, szép napot mindenkinek, mi újság, hogy vagy? Hogy telt a nap? Your damage falls off heavily as you get later on into the game. You know, just your base damages is really what carries you because you're not building damage items. Jax topon van teleportja, hogyha bármit kellene csinálni. Krémre akar majd lehet, hogy ráugrani. A bokorból szerintem a elbújt, igen. Hopp. Egy ugrás, ott a Krím ulti kijött, ki is tud ugrani. Viszont Jax az tud mindjárt ugrani, meg lesz flash-e is. Lucid is érkezik, lesz. Hopp. Ó, igen. Unlucky. Ez ultia, de mellé ment. És Krémnek még a flash-e is bent van. Egyik kedvenc dolgod van most Unban olvasni. Na, Unban
olvasás az jöhet. Hát, ha vannak jók. Nyugodtan lehet küldözgetni be Discordra, aztán lehet nevetni közösen. Azokról mindig lemaradok, mert lenyomjátok őket, és azokat nem látom. De igen, a moderátorok biztos, hogy ezt imádják, meg élvezik. Ez most jó. Igen, általában szoktak jók lenni. But then it's DK to actually initiate the pick on the top lane. And I think my biggest concern, like normally I would fully agree with you, but I just Hát don't even know. igen, gondoltam, hogy a jót azt tényleg jónak gondolod, hogy ironikus jó. Közben itt nagyon szépen lassan játszanak, nem akarnak semmit elsietni. Baront fogják megvárni. Testvéred volt a gépnél, nem gondoltam komolyan, már mint ő. Hát, amúgy Paku, kaptam már ilyet én is. Ami erről szól. Közben igen, itt akartam mondani, hogy ez az all-in, ami megy majd aimingre, viszont a Skarner ulti mellé ment. Aiming leghátul van, senki se fókuszálja jelenleg. Most volt az, hogy Krém egy egész jó ultit oda be tudott nyomni. És ki kell, hogy jöjjenek, kintebb kell, hogy jöjjenek, mert Showmaker is lovas, Kingen is lovas. Aimingnek még bent van az ultja, de még nem tudta elnyomni semmire. És a Baron. A Baron kárára mehetett ez a teamfight, mert a top esports... Jaj, Kingen! Nagyon bátor volt az a kimenetel. Viszont megállítva. Baront elkezdték, de meg is lett állítva. Top esports csapata ugye elkezdte, de hát jó volt, hogy ott Kingen gyorsan hazament, és visszateleportált instant. Oké, rá kifordultak, de nem is gondolkodnak rajta. Hát akkor ha ők itt hagyják, akkor megyünk mi. Ami valószínűleg elég nagy probléma lehet, mert le fogja sebezni őket a Baron, és akkor később fog beugrani mindenki. Még az a durva, hogy nem nagyon vannak már itt a top esportsnál ulti. Ez csak egy kis bait baronozgatás, csak elkezdik, de abba is lett hagyva, és akkor most ők adják, ott nekik se kell. Ajaj! Ajaj! Moha! Flash az jó. Lucid! Neki is ki kellett flashelnie. Hoppá! És ott van! Na, erről az útról beszéltünk. A 17-es aiming 7-1-5-ben megérkezik, menni fog tovább. Most viszont menekülnie kell, van flash-e. Eddig volt flash-e, és most minden egyes damot ki kell tolnia, de kevés lesz, nem tudják elkapni. Kassenter elmegy, szétszedi, darabokra szedés, ez egy nagy probléma lehet. 3-1-ért. Kingen elviszi a vévet, ott nem tudják bevinni, viszont ennyi. Hoppá! Ajaj! Hát mondjuk 1v4-ben nem hiszem, hogy be fog menni. Viszont igen. Ott a Kalista az 5000 dárdát beledobja a Baronba, ez egy nagyon sima Baron lesz nekik. Ezt 2v4-ben nem tudják szerintem megoldani. Hiába ott van az a Jax. 18-as mondjuk 2-2-vel. Lucynak amúgy van ultia, ez még amúgy jó is lehet. Jaj! Oké. Hát igen. Bement Lucid ultival, nem jött össze. Megpróbált belopni. Ugye ezt ki tud menekülni. Top esports el tudta vinni azt a Baront. Átvették a vezetést. Visszavették a vezetést, inkább az a helyes. 1500 golddal mennek. Úr, hogy a mides tír egy tover majdnem max HP van 33 perc után. Igen. Konkrétan. Igen. Miért kell ezt csinálni szíved, de hát megáll mindjárt. Igen, Stenadi az biztos, hogy most eléggé durva érzelmek mehetnek ott végig rajtad, mert egyszer nagyon jól állnak, aztán meg hát pörög az all-in aimingre, és onnantól kezdve, hogyha nincsen aiming, akkor már nem nagyon van dam. Showmakernek egyből főleg úgy, hogy ez a Kassenter az annyira tankos már, mint a fene. Kemény. Azaz, let's go.
Na ezt a szurkolást is nevezem. Így kell szurkolni. Közben minden oké és meló lement, szerencsére ma lájtos volt minden, tegnapig gázcsövek leszerelés után takarítottam egy picit, nice. Tegnap mesélted Vukinak, hogy sikerült picit veszekedned egy bácsival, aki gáz tervet csinálna a lakáshoz, de mindenki délőtt akar volna jönni bácsi. Hiába mondtad neki, hogy nem tudod most megoldani ezután. Várj, mindjárt olvasom tovább. Közben itt be lett szívva a support. Kalista úti kiment. A botos turret az le lesz lőve, az már csak egy ütés, közben 3-9-369 megviszi a midet. Showmakeréknek kell bekelnie. Ajaj. Lucid ismét el lett kapva. Kingen próbált volna hátra menni. Ez a meccs itt véget ért. Konkrétan a Top eSports 2-0-ra veri a D plusz Kiát. Kingen menekül. Nem tud már onnan gyorsan hazajönni. Top eSports 5-en vannak a 3 ellen. Bevitték a botot, bevitték a midet. Finishelni még most nem akarnak. Azt mondják, hogy kimennek a topos tier 2-re. Érkezik Showmaker, egy védbe beugrik. Aiming is kiútítik, amúgy az egész szép lehetett volna, de nem. Nincsen elég dam, nagyon sok az armor, és egy véget is ér a dal. Most már nem is kell kimenni topra, hanem mehetnek finishre. 5-en túlélik, és le lett észelve a D plusz Kia. Ezen véget ér a mai nap első mérkőzése, a BU3-as meccs 2-0-ra. Top eSports 2-0-ra elveri a 8. helyen álló D plusz Kiát, és a harmadik csapatunk megvan, aki bejutott a következő fordulóra. Very nice, GG. Házteladi, sajnálom, sajnos a mai nap nem tudott nyerni a D plusz Kia, de nem kell szomorkodni, mert 2-2 az állásuk, és nekik még így lesz egy meccsük, tehát még nem estek ki. Még benne vannak a rotába, még egy lehetőségük van. Dolban úgy van ilyen, hogy beírek, hogy és akkor vége instant? Hát olyan van, hogy per surrender, az a per FF, az 5-en elfogadják, akkor fel tudják adni. A profi meccsen nem fogják feladni soha, de sima normál meccsen azért vannak ilyen feladások, igen persze, 15 perctől lehet FF-elni, surrenderelni, feladni. Meg hogyha egy ember kifagy, vagy nem is jött be a játékba, akkor van ilyen, hogy remake-eled, de az azt hiszem 2 percig van csak. És utána visszajön, vagy nem remake-eled, akkor onnantól ez már nem lehet. Ja. És akkor utána a Hunter keresztül elkezdte mondani, hogy akkor vasárnap lehet bejön piacra, akkor ide ugrana, mondtam. Neki jó lesz nekünk, mert egész évben itthon leszünk erre a bácsi, jó, de én vasárnapot mondtam. Ez kemény. Hát igen, ez... Vannak érdekes beszédek itt az idősebbekkel. And it just happened to him again. And he played Yone. They did it to themselves by picking all physical damage. Jón nem tudott most nyerni. Jón barát megszerezte. Ez volt talán a harmadik lose Jón karakterrel. Reflex replay. Ez amúgy igen, ez egy elég fontos elkapás volt, amit azért nem értek, mert nem volt bent vardjuk. De 4-en jöttek erre rá. MF ultik jók voltak, MF dam jó volt, Showmaker is jó volt, csak nem volt. 0 AP damage volt, és ha megnézitek a buildjét, akár TN-nek, akár 369-nak, a világ összes armorját szétsztekkelték, ott volt a Tormail-től kezdve minden, és hát igen, a full AD csapat az a 2 brutál tank ellen, ami nem is 2, hanem 3, ott azért nem volt annyira sok esély. Pedig volt benne comeback D plusz Kiától, de nem tudták kihasználni. Nice try. De sokkal jobb volt az első meccshez képest, ez nem kérdés. Jax-átok miatt nem nyert a Jón. Hát, nem akartam én mondani, köszönjük, hogy te írtad le. Gondoltam rá én is, a Jax megszerezte, nem tudom, mindjárt mondom, hanyadik lúzát. Tényleg szépen a Jax megszerezte a 15. A 8. lúzát megszerezte a Jax. 2-szer nyert a Jax, 8-szor lúzolt. Amíg Jón 12-szer nyert, és ez a 4. lúza sajnos. Na, meccs után interjú. How has it been matching your playstyle to the LCK teams?
好的，恭喜你们滔博成功的晋级到了8强。我们邀请到的是小天来到赛后采访。那在目前为止瑞士轮赛的你们所遇到的对手大部分都是 LCK 的队伍。那首先是赢下了 T1 之后，可能Tian barát, a Top Esports junglere. 赢下了 DK， 所以总体来说， Így fogja mondani itt a frankó dolgokat. 游戏风格和 LCK 哈赛区相比起来是 végzett 怎 a 么样的呢？ fordító asszony, 我们 hölgy. 队伍的话，就是比较偏向于打架吧，然后我们也不是不擅长运营的队伍，所以我觉得我们还是有在某种方面来说还是比较全面的。相比于 LCK 的话，我觉得我们的选角可能会 6,1-es KD van Tiannak. So, first off, A junglerek I think között ő a we tend to harmadik choose legjobb team status fight, and I don't think we are a stattal team rendelkező kind of, játékos. who excelled at playing around macros, and also in terms of the ban strategies and the champions we pick. I think actually we are kind of all-round teams, like that. And you've all been playing super well, and you especially, Tian, not only during this series, but during Worlds and throughout the entire season. And when people talk about you, they say this might be your best season yet for your entire career. I know that consistency is something that you've struggled with in the past. What has been different for you this year? And Na do you mi, feel mi like it has változott, been hogy your best ennyire jó season? lettél most? 那小天选手一直 Napi 以来都 15 是一个 órát 发挥 játszok. 比较出色的选手，但是 Semmi 这个 extra. 赛季，特别是人们对你的期望是很高的，大家都会说现在这个赛季会不会有可能是你最好的一 Közben már 次的 setupol a 包 másik 括今年的 csapat. 表现以及整个世界赛的发挥，那你现在觉得今年以及世界赛 le 会 fog 是你 játszani 将有可能是最好表现的一 a 年？ FlyQuest-tel. 无论大家怎么看吧，就是我一定会拿出我 Úgy 们最好 hallgattam, 的 mintha érteném, hogy 表 mit 现 mond. 来 Nagyon 在 vártam 这 az 个 angol 比赛场 választ, 上 de 留下 még várnék egy 最 kicsit arra. So no matter the other people's how they, what's their opinions on us, and this year I would like to try my best and try our best in terms of my playstyle and also the whole team. We are going to prove it and show it. Egész csapat And nyerni moving akar, forward, mindenki ezt You're going nyomja. to come back to the place you found the most success, Paris 2019. What are you Ez a szutis anticipating for pakó, jó hosszú quarterfinals? mondatok vannak amúgy. 那接下来你们将要进到巴黎去打8强的比赛了。那巴黎这个地方也是小天选手曾经留下过在世界赛上最成功的记忆之一的地方。你捧起了世界赛的冠军，那对于下一个赛段去到巴黎有什么期待吗？大家巴黎见。 See you at Paris. See you in Paris, indeed. 谢谢. Thank you so much, Tian, for the Ennyi. interview. Christina, thank you so much as well. Ez egy Top laza Esports válasz advanced volt. to quarterfinals. We'll be Azt right mondta, hogy back ők ezt in a már few minutes for kimaxolták, Harvard Berlinben van ez a Esports rész, a következő rész Stay már Párizsban van, tehát ezért mondta ezt, hogy see you in Paris, mert ugye ők már tovább jutottak a következő fordulóra, az már ugye a top 8 csapat, ők már Párizsba játszanak, és a fullos döntő lesz ugye Londonba, de az csak 2 csapat fog oda átmenni. De ők, mivel ők a harmadik csapat, akik bejutottak a top 8 közé, ezért ő már biztosan ott lesz, és akkor most fog játszani nekünk ugye a FlyQuest, az amerikai csapatunk, ugye a HLE csapat ellen, ami hát azért nem lesz egy egyszerű meccs, mert a világ harmadik legjobb csapata fog játszani. A világ 16. vagy mennyi volt? Igen, 16. volt. Igen, a blyyyYPLAYS eSports a FlyQuest ellen fog játszani, a harmadik a 16. ellen. A FlyQuest itt tud nyerni egy mapot is, akkor nagyon kemények lesznek. Ez lehet, hogy a mai nap ez egy 2 darab 2-0-ból fog állni, amúgy most, hogy így nézegetem a dolgokat. Jó, hát srácok, 2 darab BO3 itt véget ért, valamint bocsánat, 1 darab BO3 itt véget ért, most mondjuk át a második BO3-ra. Itt most van egy rövid 5 perces szünet, addig én is elmegyek, ebéd utáni uzsonna fog itt pörögni, ha minden igaz. Tehát egy 5 perc szünet, addig úgyis itt is reklám van, ti is hozatok kaját, piát, keljetek fel, igyatok, mozogjatok egy kicsit, és jövünk ki hamarosan a következő meccsel. 5 percesre. Berbe. Red Bull gives you wings. And if you're wondering why I move the way I do, I just feel so good, good, good. I just feel so good, good. I just feel so good. Hit the ground, I'm on cold. Run on
next, we have a clash of two very different jungle styles between Inspired and Peanut. This Worlds, we have seen Inspired act as a reactive safety net for his team, allowing players like blyyyy the opportunity to thrive in his aggression. blyyyy going in again. Sterix is a very good item, and Ivern backing him up means he's gonna live. He should be dead. I can't believe that he lived that, but you're really seeing the value of this Ivern. Meanwhile, Peanut's creative pathing and his ability to read the enemy is a huge test for any jungler taking on Hanwha Life. Peanut's now walking down G2, it's all falling apart. They've overcommitted in the bot side, and with concussive blows, they've got nowhere to go. Han Summer first, Viper kiting back, but Mickey is about to be clapped. Both have found success during 2024 Worlds, but who will come out on top in today's featured matchup presented by Mercedes-Benz? Who will it be? Indeed, fantastic piece by Azael there, really laying out, I think, the battle lines in this matchup. It is for qualification to the quarterfinals immediately for FlyQuest and for HLE. Here is your reward, FlyQuest, for going 2-1. You get to go up against the LCK first seed. I mean, listen, the reward is they get 2 tries, as well as having a chance to really test if they have any unique picks or strategies that can work against them. FlyQuest's strength definitely being a team fighting team, and I'd say Inspired's strength is being able to adapt his game to the environment, because even if he's played a lot of Ivern here, he played a bunch of Lilia in the finals of the LCS and was 100 CS up on his opponent. Yeah, and I think that flexibility is going to be really interesting going up against Peanut, who I remember last year there was an anecdote talking to someone from Gen G where they said if you could hear Peanut's comms, you'd never call him bad again, just based on how much game knowledge me he too, has. by the way. Awesome. I'll have to play with you next. But I think like Peanut has such a great understanding of where to be on the map, and then crucially, a little bit kind of how we talked about TN, right? It's his performance at internationals specifically that he's looking to defy. At like these key rounds, right? Now they're going up versus FlyQuest, and it's quite interesting. We did see a lot about the coaching staff from FlyQuest saying, hey, we are probably going to reach for some things that we have prepared that you haven't seen yet. We, in fact, on purpose, haven't scrimmed versus the LPL and LCK teams yet in order to do that. What do you think about that, Jack? I mean, it's fine. Because we've tried both. We've tried scrimming, we've tried not scrimming, and especially if they're trying to actually have some level of surprise, I can respect them actually holding off on it from the people that they're actually going to need the surprise against. The blyyyy and Inspired dynamic, though, has been inconsistent internationally. It feels like blyyy's always trying almost too hard to make something happen, and in that last game, it was really just Inspired bringing him back just barely in so many crucial moments. Yeah, I mean, I think for me, we have the Ivern like highlight reel that we've seen from Inspired in terms of how he's able to help out with these crucial shields. We saw it coming in with the B-roll. I think it's can't overstate how much of a massive upset this would be. Like, Hanwha Life has been second only to Gen G, and even they are first seed coming in. People are still talking about them like they're the second seed, a bit like FlyQuest and TL. But this is an incredibly strong team, and FlyQuest has to put all the stops to beat them. Absolutely. I don't know if there's a correlation, but whenever I open LoL Esports, on my phone, it goes to the page of FlyQuest every single time, and I haven't put anything in to get there. Is that a sign that magic is in the air? I would definitely like to believe it. It's time to send another team to the quarterfinals and FlyQuest versus HLE. Welcome back to Worlds 2024, everybody. We got another team that has secured their spot in the quarterfinals, and now we got 2 more hungry for the same opportunity. It's time for a head-to-head of #1 seeds in Hanwha Life Esports versus FlyQuest. No re, közben hallgattuk a háttérbe itt a kasztereket is, meg itt az elemzőket is. Igen, megvan. Itt is vagyunk, folytatjuk a következő meccsünkkel. A playerek már bevonultak, sőt már le is ültek a helyükre. Voltak sztorik, hogy a FlyQuest az nagy varázslatra készülnek, és itt nagy
Amúgy nagyon gyorsan elkezdődött, 4 óra van, meg is vannak a csapatok, mindjárt be is mondjuk a vétóra. Ezt már szeretem, itt azért nincsen időhúzás, itt egyből ready minden. Kemény. Hát figyeljetek, itt van egy szavazás ezen a csatornán. 1500 ponton van. Én ezt azért rárakom a HLE csapatra. Valamiért a FlyQuest. Ja, igen, mert most a másikkal nézem. Tényleg most az MSB-s fiúkkal vagyok bennem a blyyyussal. Na mindegy. Jó ez. A lényeg, hogy én azt mondom, hogy itt a Hanva az nagyot fog menni. És itt a felső monitoron addig gyorsan itt átállítom itt a dolgokat, csapatainkat. Wordsön ide egyszer berakjuk a HLE csapatot, igen, és akkor itt a túloldalt meg berakjuk a Fly-t. Sőt, már egyből itt is vagyunk, srácok, egy gyönyörű kis vétónál. 5 meccset játszott eddig a Hanva, 60%-os winrate-tel rendelkeznek, a FlyQuest meg 3 meccset játszott és 67%-os winrate-jük van. A lényeg, hogy 2-1-be van mind a 2 csapat, amelyik csapat itt nyer, az a csapat tovább jut, amelyik csapat itt veszít, annak lesz még egy esélye, hogy nyerjen. A bannokkal nem nagyon lacafacáztak, mire itt végigmondtam a mondókámat, mert a 3 band meg is érkezett a first pick. Vajon milyen karakter lehet az, ami first pick és nincsen kibannolva és Jón a neve? Jón ismét itt van. Ha nem hoznak mellé Jackset, akkor nyerni is fognak. Előző 18 Jón meccsből ez alakult. Cassiopeia egyszer volt eddig kipikkelve, ez a második Cassio. Kíváncsi vagyok, hogy mi lesz ezzel, és pont amúgy Quad játszott vele, és pont Quad nyert is vele, tehát ez látszik, hogy neki eléggé jól fekszik. Nem sok Cassiopeiát láttunk, de kíváncsi vagyok, hogy fogja ezt nyomni. És akkor itt Peanut gondolkozik, hogy milyen junglert hozzon, de mivel Sejuval játszott eddig a legtöbbet a Wordsön, és a Sejut élvezi valószínűleg a legjobban, ezért azt is hozza ki. Viszont AD carry közül mik fognak érkezni? Vipernek akarnak pikkelni valami AD carryt. Hát róla sok mindent el tudok mondani, mert játszott Szájával, Esivel, Kajszával, Jinnel, és még játszott egyet Varusszal is. Tehát konkrétan minden AD carryről is majdnem játszott egyet. Cserébe azt mondták, semmi baj, Dorannak hozzunk egy Jackset, az jó lesz. Esküszöm. Még egy Jax. Úgy látszik, hogy Jax meg a Jón. Nézzük, melyik lesz a keményebb átok. Ez nagyon durva, igen, szinergia. A Jónnál van egy 75%-os winrate 12-4-del, a Jaxnél meg van egy 2-8-as win-lose arány és 20%-os winrate. Tehát én tudom, hogy volt már win a Jax-el, csak hát 2. Igen, abból az egyik az pont Dorannal volt, ő az egyik nyertes a Jax-el, tehát nekik még amúgy 100%-os a winrate-jük Jax-el, tehát lehet, hogy nekik szerencsét hozott, ők az egyik csapat, és akkor itt gyorsan meg is van minden. Jövünk a bannokra tovább. A FlyQuest az még biztos, hogy itt rá fog menni szerintem egy AD carry banra, amíg Hanva az meg supporton gondolkodik, meg hát ott valami topon lesz, amit még nem hoztak be. Hát topon ugye Vipó, Sion, Darius, Renekton. Ezzel a 3 karakterrel játszott, ebből Renekton ki is van bannolva. Nézzük, hogy akarnak-e rábannolni, vagy azt mondják, hogy rámennek a Leona banra, amire már rá is mentek, mert Busio baráta az konkrétan 3-3-szor leonázott, tehát őt kirakták, és úgy leszik, hogy még egyre. Azt mondják, hogy olyan Vipó, nem para, nem kell rábannolni egyet, de egyet amúgy bannoltak rá. Ezen kívül nem foglalkoznak vele többet. Oké, és egy urgott top, az egy trópik lenne? Vagy be is hozzák? Behozzák. FlyQuest meglepetés pikkeket hoznak egy urgotot, amivel még nem játszott senki a Wordsön. 0% pick, 0% ban. Úgy látszik, hogy itt a Cassiót meg az urgotot is ők hozzák be.
Hát kíváncsi vagyok rá, és akkor itt megérkezett egy Kajsa Rell a botra. Ugye Delight az nagyon szereti a Rellt, és hát Viper meg mindennel is tud játszani. És Kajsa, amikor játszott, akkor igazából pont nyert vele, tehát egész jó kis élményei vannak erről. És hát egy Renáta fog érkezni Bucsió baráthoz. Most pörögnek a csereberék. Na, kíváncsi vagyok, hogy itt mi lesz. Pikkek lementek, bandok lementek. Egy másodperc is jövök vissza, addig pont be is mennek a meccsbe, és akkor ahogy bementek a meccsbe, itt is leszek. Jó, egyszer. But at the same time, HLE have the ability to just individually outplay in 1v1s, in 2v2s, to win those skirmishes, to play the map better, and I think that's where FlyQuest could really struggle. Yeah, my instincts for the FlyQuest comp is a little low range, right? But the advantage is that HLE all want to come to you. So there are ways to take advantage of that. Yeah, yes, right. When you're playing three melee range champions and you're playing a Kai'Sa that inherently has a relatively short range, but also uses her ultimate to close the gap between you and a dive opportunity. I think things like Amumu, Urgot, and Cassio welcome you engaging onto them, especially when you boot with a Renata. So I think the idea from FlyQuest is promising, where you're trying to dive, we have a lot of counter dive measures, and then we'll leverage that to try and outplay you in the team fights. It ultimately then just becomes a question of laning, because Hanwha Life aren't just famous for their team fighting, they're also famous for their individual players. Yeah, exactly. They are really, really good at basically every aspect of the game, which is why they won the LCK, and which is why it's going to be really tough for FlyQuest. And I think, honestly, as much as I was kind of memeing on letting Dione through, I respect throwing out something like this that has such strong counter engage, that really has the ability to potentially lock down and burst down someone here if HLE does, drop the ball. And I think for a game one, makes sense. All right, as the champions head out onto the Rift, a reminder, log into your Riot account on lollesports.com and watch Worlds live to earn exclusive Worlds emotes, icons, capsules, all sorts of good stuff. Welcome back. Igen, nagyon fontos, a LoL eSports csatornáján is nézitek a streamet, és oda be vagytok logolva, akkor ha baronlopás van, sarilopás van, vagy bármilyen apróság történik, akkor extra nyereményeket, ilyen imótokat, kapszulákat, mindenféle jóságokat tudtok nyerni. Hát harmadik csapat a 16. csapat ellen, itt kíváncsi vagyunk, hogy ebből mi lesz, azért másodperc gyorsan egyet altabolnom kell, egy dolgot gyors meg kell, hogy nézzek. Igen. Másodperc türelmeteket kérem. Ez megvan. Akkor még ez is kell, és akkor így jók is vagyunk. Pontosan. És tovább. In-game itt vagyunk, és lane-swappal kezdünk. Ha jól látom, ugye hála, aki ugye az LCK-t megnyerte, játszik ugye FlyQuest-tel, akik meg az LCS-t nyerték meg. Szokásos, a midesek mellé bejönnek a supportok, a botos AD carry felmegy topra, Jax majd le fog menni teleporttal, ugye. Szokásos lane swap, szokásos dive-olás lesz majd 4-2 ellen. Igen. Szépen elment az a Mumu, kikerült a Vardnak a... Jax leérkezett botra TP-vel. Hoppá! Az... flash-ér. Nem rossz, kiszedte Vipernek a flashét, viszont ott Flyból a quad el lett flasheltetve, és hát nagyon szépen a Delight beflashelt, Peanut beflashelt, és igaz, hogy Peanut vitte el a killt, nem Zeka, de szerintem ezzel nem lesz probléma, és hát nincsen probléma. Mennek is tovább, le van wardozva. Viszont el tudta vinni. Featured matchup. I think Peanut just barely didn't have his smite in time. It was coming up as that red buff did go down, but Inspired can be pretty happy, clears away his topside camps, and it's just going to be power farming on this Amumu.
Hát egész gyorsan megszerezték amúgy ezt a First Bloodot. Az a 3-as gank az kemény volt. Ott minden. És mivel tudja ezek, hogy Quadnak nincsen flash, így azért tud vele játszani. Zekának van flash is, TP-je is. Quad most jött vissza, de már is fél HP lepörgött róla. Jax hazamegy, pont nem lett megszakítva, itt viszont meg lett szakítva. Viszont igazából a botlane az nagyon sok plétet be tud vinni. Jax ugye hazamegy, topra fog felmenni. És a botlane meg pont vissza is tud érkezni, tehát olyan sokat nem is fognak elbukni. Konkrétan egy mob ment a levesbe, a többinek az XP-t már tudják is vinni. Újjúj! Minden érkezik egy kis buli. Nézzük, hogy... Hát, nem hiszem, hogy itt nagyon akarnak ketten dive-olni. Igaz, hogy nincsen még flash-e Quadnak elég sokáig, de ezek a még csak 5-ös. Még nincs meg az ulti, és akkor itt Szejul most ment haza. Farmot elvitte. Megy ő is haza, aztán még nem vásárolt semmit. Már 42 farmja, tehát azzal elég jól be tud majd vásárolni, és akkor onnan teleporttal akár vissza is tud jönni, hogyha kell. Első sárkány mégis érkezik, ugye 5. percnél tartunk. Nézzük, hogy... Vipernek nincsen flash, viszont boton ott van minden summoner spell. Viszont boton ott van Szejul, amúgy meg még kezdőről fog csak kiindulni. regarded for his jungle pathing is that he's always in a good position to play around his laners. And again, he's in a position to make sure that bot lane has like... Ennyi volt a bot, ott is hagyja. Amumu pinge, hogy jöjjön lefele. Megnézték, oké, Peanut már itt sincsen. Azóta már be is ment. Viszi tovább a saját erdőjét. Ezek a 6-os lett, topon is 6-os. Jax barát, Vipónak meg vannak még valószínűleg egy wave kell hozzá. Meg is érkezett TP Zekától midre, és el is kezdték a sarita. Piros oldalról a fly questesek. Ajjaj! Vipó barátnak nincsen flash-e. Peanut érkezik, pont 6-os lett. Nézzük, hogy mit tud ezzel kezdeni. Úgy leszik sajnos semmit. Peanut volt az, aki elkezdte a turret hitelgetést, tehát neki igazából semmi extrát nem kellett csinálnia. Topon Vipó meghalt, topon Doran tudna vinni pléteket, de azt mondja, hogy nem akar. Cserébe igazából egy sárkányt buktak, de valószínű, hogy ez jó volt, mert ugye Vipót ugye meghalt, ki kellett nyomni a teleportot, elég sok láztított elment félre. Viszont egy Voigrab után azt mondták, hogy jól van, köszönjük szépen, ennyi elég is volt, azt ott is hagyják, mert közben Zekát is fájtolják. Hát eléggé sok damot kapott, flash-e még van, és ultja is van. Inspired el tudta vinni amúgy a sarit is, meg 2 Voigrabot, amúgy az elég jó nekik. Közben pörög egy kis lane swap. Doran ment le botra. Masszú is valószínűleg haza fog menni, nem tudom, hogy ott Jax meg tudja szakítani. Nagyon szépen kiszedte. Quadnak az ultiját Zeka. Igen. Ez jó volt. Ajaj. Jax érzi, hogy baj van. 1v1 boton, de ő hát ugye ezt nem tudja, ezért inkább nem is akarja erőltetni. Viszont itt topon 3-an lesznek. Első plét megvan Zekának, plusz 125 gyors haza is megy, 600 golddal vezet. Mert 1500-as gold különbség van az 8. percben, hogy ezt így folytatják, akkor abból még akár
ba is lehet. Jax beugrik, Vipónak van még flash-e. He's still willing to play for the entire map, set up for those ganks and look for opportunities. The only concern I have right now for FlyQuest is that by prioritizing these neutral objectives, I think that they're Jax hazament, és topra tépézik vissza. Viszont Seju benn maradt a lénen boton, és érkezik a botlane vissza, de szerintem ő is haza fog jönni. Abból ott nem lesz semmi. Boton ott, vagy topon 1v2-ben nem hiszem, hogy ott sok mindent tudnak majd csinálni, ott igazából Doran próbálna farmolgatni, de annyira azért nem akar bemenni, mert ott nagyon sok damot kaphatna. Ez a Siageri hali-hali. Igen, az egyszer megvan. Ulti kijön, Cassiónak még nincsen ultia. Quad nagyon lovos, pont nem fog meghalni. Egy csáp, de nem, elvitte. Pont elvitte. Gyönyörű, szép volt. Köszi, Bab. Most készült el az ebéd. Olyan gyors volt itt az meccs között az átállás, hogy addig meg se történt. Hát igen, Gergő, itt azért a FlyQuest az hiába nyert meg az amerikai régiót, azért nekik nagyon nehéz dolguk lesz. Itt most valószínűleg be fog jönni az, amit szeretnél. Viszont megnézzük, hogy ez a topos 2v2 mi lesz. Bushiónak az ultia mellé ment, Massu beszívta, Doran nagyon sok. Jaj, meg lesz-e vagy nem? Nem. Pont nem tudta Dorant még megölni. Így viszont itt Bushió barát is meg fog halni, meg Massu is. Jaxre pörgött. 2 kill, Sejun is 2 kill van, már 5-1 az állás. Ott Jónt elkapták Viden. Így megszerezte az első kijét az Urgot. 1500 gold. Annyi mondjuk nincsen, 1200 gold. Na nézzük, mi történt itt minden, mert a topot azt láttuk, az elég jó volt. Aha, igen, Vipó ismét flashet, és aha. Így már értjük a sztorit, mert itt működött, ez egy szép volt Inspire-től, nagyon jól érkezett, meg jó volt Vipónak itt a fightnak az elkezdése. Én gyorsan megenném itt az uzsonnámat, addig a kamerát leveszem, de amúgy itt vagyok, és nézzük, meg hallgatjuk a sztorit, jó? Nyilván mindenki másnak is, hogyha éppen kajátok, addig elég kemény a meccs is. Nézzük, hogy mit csinálnak a 10 másodperc múlva érkező void grabokkal, vagy a fél perc múlva érkező Sharival. Köszi, Geri. Doran has been so accelerated because he's been playing with Peanut very, very well. He's picked up 2 kills, he's gotten assists, he's gotten multiple plates, and yes, blyyyy is at a pretty strong point. It's going to be such a problem in those side lanes. If you ever Várjatok, ti nem halljátok duplán a játékot? Most nézem. Duplán halljátok a játékot, nem? Vagy pont szinkronban van, és nem zavaró, nincs elcsúszva, de ahogy látom, most a mikrofon bemenetből ti halljátok a gamer gépet is. Na, majd mindjárt ránézek, mert itt valami nem oké, de ha nem zavaró, mert nincs elcsúszva, akkor az jó, de igen, itt valami turpisságot látok amúgy. To better contest these next objectives. So now they're the ones with position over dragon. They've already secured the grubs. They've gotten themselves 4. Van valami változás, hogyha így mindjárt most lenémítom? Most visszakapcsoltam. Van valami különbség, vagy nem hallottok semmit? Mármint aki fülesről nézi, aki hangfaron nézi, az úgyse fogja hallani. About 1,500 gold compared to FlyQuest, up 4 kills. I think it is pretty important what you mentioned, Betty. Na, az jó, mert 2,5 órára megy a stream, de eddig senki nem vette észre. Nem baj, én most észrevettem, azt majd mindjárt kaja után megcsinálom, megoldom. De jó, legalább észrevettük. Baby grubby void mites. Little grubby things worse too, though. Yeah, for Hanwha Life, so they're going to have that extra pushing power with this comp that already has 2 incredible side laners who are both doing great at this point in the game. Well, it was Hanwha Life to have, I mean, you can bring up the minimap for me and you can just showcase how much vision Hanwha Life have. That kind of suffocation around this bot side. There is that one deep ward near the red buff that FlyQuest could potentially use the TP option for blyyyy. But yeah, it's so difficult to approach this, and Inspire's not even going to try. He's going to go back to clearing. And Amumu with a very fast clear speed, getting to a good point. But again, it's still Peanut that has the gold advantage for now. They set their sights on a potential play on top side, but again, like,
God, this vision from Hanwha from start to finish has just been so good at keeping track of exactly where Inspired is and what options Peanut has. And I think it's just Peanut kind of picking up where he left off in the LCK. This guy has been so good for HLE this year. And we do have Busio reading that there could be a potential dive here, so is going to cover quad, and I think that's a tough dive into the Renata with the bailout. You know, won't be likely to look for that. So FlyQuest are going to be able to get something on the top side of the map. They do get first tower there for bLYYYPLAYS, and that is going to pull them back within 1,000 gold here, but we'll see if FlyQuest can really match up when it matters at these objectives, because it is just kind of this slow-moving game that it feels like HLE are winning out in, and they're not necessarily going to give you those 5v5s when you want them. They can just play through side lanes. You haven't stacked early dragons to do anything to force HLE to fight. They can just play the game on their own terms. I mean, we were talking back in the first series about the difference between having enough gold to just brute force the game versus the burden of execution. And I feel like for FlyQuest, if you tell me, oh yeah, FlyQuest is going to be only 1,000 gold behind the LCK #1 seed with even Drake's 14 minutes into the game, you're all right with that. But then you still have to Sorry, it was just a delivery. It was just like, it was I'm serious. They're a good team. Thaddeus, we are North American commentators. We have been conditioned to your team lost to the really be region. fighting as the No, sorry, I was just we're just trying to fight. No, it's fine. I didn't mean to offend. I'm sorry. No, you're good. You're good. You're good. He's not good. Don't lie to him. The Herald is not good either. It is claimed now by HLE. Peanut going to pick that one up. Another objective going the way of Hát igen, az Erádat elég gyorsan elhozták. 5-1 az állás. Hát amúgy az a durva, hogy 1000 gól különbség nincsen. Tehát amúgy a FlyQuest amúgy ahhoz képest, hogy 5-1-ben jól tartják magukat. Sariás is 1-1. Szoros. De most ezzel a Heráddal amúgy talán berobbannak egyet. Az igen, az instant elszállt. Will die to the Rift Herald, thanks to Peanut, and he will now steer the Herald. Wait, we saw this let's see if he can make it all the way. Earlier. Can he drift around? Can he make it all the way? It's a tight turn here. Oh! It's like the exact same corner. It's the exact same corner, yeah. That corner is wider than it looks. There's like a little bit of invisible wall next to it. But not as wide as this man. Yep, bLYYYPLAYS is wide enough to stop the Herald from walking slowly towards the turret. A dominating 1v1 there by bLYYYPLAYS. All right, HLE. I think that was Worlds 2021 where that started. I have no idea. Off the top of my head, I cannot remember the origins of wide bLYYYPLAYS. I just know that it is now. Maybe even been earlier than that. He was back on Fnatic. I feel like it was even earlier. He was no, it may have been Worlds 2020 actually. He was on Fnatic when it started. And it was because every time when he went over to shake the player's hands after a game, exactly. Yeah, walking over. Yeah. The absolute aura. Aura is exactly the correct word. Anyway, Dragon's spawning in about 2 minutes time. And the kill score can look alarming, but as my commentators alongside me have highlighted, We've got him right where we want the gold is still in a comfortable position. And my biggest concern is the man in the mid lane for Hanwha Life, the guy right here, as earlier he did a QWQE, and that took half of Quad's HP. So that is concerning. Yes, I agree with you. So he's becoming stronger, but inspired. Oh. Okay. Ooh, flashing forward for the Curse of the Sad Mummy. They immediately throw down the miasma to stop Zeka from being able to get away. Nicely done from Inspired and Quad working together to guarantee this one. But now bLYYYPLAYS going to be the target for HLE on the other side of the map. Viper flies in with that killer instinct, but it's bLYYYPLAYS who still falls. Meanwhile, back in the bottom lane, the tier 1 turret is taken down as Inspired goes back in for another bandage toss. Busio not there in time to follow. Na sorry, vissza is értem, csak hát hamburger voltak, olyan hamburger, meg hát nem is lehet szépen enni, meg a kezed is maszatos lesz, meg mindened. Tehát gyorsan megettük, aztán ki is üttem a kaját, meg kezet mostam, de most már legalább egyel több kaja van bennem, és szépen lassan egy plusz 1-1-es csere volt, ahogy látom, amiről lemaradtam, amíg itt kivittem a cuccokat. Elkapták Zekát. Zekánál van 2 halál. Adja magát, hogy biztos, hogy ott történt a sztori. És Cassiónál meg Urgotnál van, tehát Cassio kapta azt a killt.
Tornyok is 2-2, sárkány 1-1. Ugye 4-2 ugye Void Grabs, Inspire lesz bajba, flash-e nincsen. Őt ott biztos, hogy levadásszák. Jaxnek meg is hagyták. Úgy látszik, hogy Doran elég jól játszik azzal a Jax-szel. Viszont most probléma lehet, a Quadnak elég jó az ultia. Doran ott 3-4 ember közé bekerül, de ki is tudott onnan flashelni. Quadot el tudják vinni, és úgy látszik, hogy tud fordulni a HLE csapata. Atyavilág, milyen damja van annak a Jaxnek, hát igen. Akkor vannak itt még olyan Jaxek, amik működnek, hát 4-0-ba dominálja a mezőnyt, főleg úgy, hogy nem is ott van a legtöbb gold lead, hanem a jungle-be 1100-zal vezet Peanut, Inspired fölött, és a Sharit is free-be el tudják vinni. 8-2 az állás, 4000 golddal vezetnek, plusz egy sárkánnyal. Nagyon kiszedték a multi nélkül, azért egy fokkal nehezebb dolguk volt. Ez itt jó volt. Igen. Igen, itt egy jó amú multi azért innen hiányzott, valljuk be, hősiesen. A barátot elkapták. Hát csodába azt mondta. Peanutos telefontok. Milyen jó volt. Nézzük, Vipo. Nem arra megy. Unlucky. De a bandera az csumi-csumi. Vipo hazament, de van teleportja. Kérdés, hogy nem teleportál vissza Jón mögé. A Baron. 20 percen vagyunk, bejött a Baron. Hát igen, HLE-nak szurkol a játék, ahogy látom. Hozzájuk ad egy ilyen 80%-ot. Igen, az a Jax az biztos, hogy top damage. Ugye megnézzük, de valamiért nem működik ez a bővítmény. Akkor nyomjunk rá egy F5-öt gyorsan, hát ebbe frissül. Nem működik, ez ki van kapcsolva? Nem működik. Aha, az a Szotyi ulti az mellé ment. Vipo az túléli. Low HP-n. Meg itt a Baron. Hogy jönne Baron? Itt nincsen Baron, csak Baron. Baronna sor. Az öreg Roshan. Amúgy szvágtátok, hogy totálban Roshan, az visszafele meg Nasor. Ezt nem vágtam, ezt a háttérsztorit, hogy ugyanaz a neve, csak visszafelé. Roshan meg Nasor. Most ahogy látom, itt eléggé a Baronra setupolnak föl, de még nem akarják, még várnak a megfelelő alkalomra. Teleportok vannak mindenütt, kivéve Cassio barátot, neki annyira nincs. Viper az 0-0-ba van, de azért 2 item megvan már. Motorkán megvan már Kalistánál is, de a Guinzónak is pont most lesz kész, nagyjából ugyanott vannak. Viszont mindegyik lénen vezetnek a HLE-fosok. Egy pillanat, srácok, áttettem majdnem 3 óra a stream, ligyetok egy kis vizet. Ezek elvitte az egész vévet, mert ki is ugrott szépen. Szépen betolta a botlane-t. Futhat is fel a Baronhoz. Neki nem kell teleportálnia. Így kezdik azt a Baront. Igen, ez egy pink ott van, így nem is látnak semmit. Az ennyi volt, ezt lekésték. Az ennyi volt, ezt lekésték. Az olyan gyorsan leütötték, hogy ez GGVP, nagyon szép volt az ulti. Szedzsú ulti tökéletes volt, jó volt az az egy ward ott a tribusba. Baront elvitték, mondjuk hoppá. Kalista az eléggé tolja a damot, és így hoppá, visszajön az öreg FlyQuest. Igaz, hogy elvitték a Baront a HLE-fosok, 4-0-ás csere, és mehet a FlyQuest. Tolhatja. Wow! Hát sok mindenre gondoltam, erre nem. Erre nem gondoltam. Ide kérek majd egy replayt, ezt vissza kell nézni, hogy itt mi történt.
Én nagyon azt néztem, hogy az Amumut-ot Sana szétszedték, de kiugrott Delight. Na nézzük ezt! Mi történt itt? Mindenki berepült. Igen, Delight megvan, Inspire beugrik, mindenkit elkap. Az Amumu ulti, bejön ott a Busio ulti, bemegy Busio is, és kintről Masu tud lövöldözni. Atyavilág! Ez a lehető legjobb pozi volt, hogy egy Amumu ulti elmenjen. Ez kemény. Az kemény volt. Ez volt a FlyQuest-től, és kellett is nekik. Amúgy gyönyörű volt. Hát ez a Baron így... Mínusz 1800 goldban vannak eddig. Viszont... Azt mondták, a Baront elbuktuk, a teamfightot nem. Egy baronjuk van, ezt még visszahozhatják azért pluszosba, az az egy baronot Zekánál van miden. Harmadik sárkányát viheti el a Hanva Live, de azt mondják, hogy most Amumu nincsen, akkor ők ezt meg akarják tolni. Mides tier 2-t viszi a baronnal Zeka. Boton meg ott vannak hárman, de valószínűleg kimennek inkább Sarira. Tehát ahhoz képest, hogy Baront elvitték, de mégis elbukták a teamfightot, amúgy ez mégis jobban állnak, mint hogyha a FlyQuest vitte volna el. Igaz, hogy belehaltak, de ezen kívül amúgy minden másról nagyon jól csinálnak. A Sarit elviszik, így 3-1 lesz a sarikálás, így 5 perc múlva ők már szolra tudnak menni, és ezzel vissza is tudják hozni azt a Baront lassan nullára. Van még egy 30 másodperc belőle, ne legyen mínuszos az a Baron. Hát valószínűleg amúgy nem tudják visszahozni nullára, mert nem nagyon hazamentek, és akkor ott jönnek vissza ki a lénekre. Tehát igazából mínuszos lett a Baron, de igazából pluszos a Baron. Doran be lett lassítva. Inspired jön, de nincsen flash-e. Zeka viszi ott botot Baronnal. Cassio az, aki egyedül ezt le akarja fogni, viszont itt van a Sejuani is. Oké. Az a legjobb így, hogyha... Majdnem a fél tornyot bevitte, ez amúgy jó. 3 perc a Baron, 4 perc a Sari. Outside of that, they couldn't really control objectives, so they don't have any pressure or setup to force HLE to fight on Top lane-en vezet Vipo az Urgottal. A 4-0-ás Jaxhez képest, és csak azért, mert 50 farmmal lenyomja az Urgot a Jaxet, ez azért kemény. 4000 a gold különbség. De még nem tudnád azt mondani, hogy oké, ez nagyon egyoldalú a sztori. A Hanva Life csapata mindenképp jobban teamfight-tol. De itt még azért bármikor bármi lehet. Ez a Baron azért ez megmutatta azt, hogy a Baronnál akarnak megint fightolni, akkor ott az jó lehet. Nagyon kicsi a spot, Amumu ulti mindenkit elkap. Minden kell vigyázniuk, mert ez egy 4v3 lehet elég könnyen. Masszút nagyon szépen beugrik fönt, az Amumu ulti az, valamint aztán az nagyon jól lekövette Zekát. Itt minden is kijön. Hátulról érkezik Doran. Na, az fog fájni ott mindenkinek. Doran nyom egy 3-as stunt. Nyomhatna, de nem ugrik be. Nem lesz itt se 3-as stun. Semmi nem lesz itt. Wow, az öreg Masszu barát. Ahhoz képest, hogy ők kapták itt a... Wow, ez nagyon kemény volt. Instant leszette azt a Szegyi ultit. Hát akkor viszont a FlyQuest megnyerte ezt a teamfightot 2-0-ra. Bevitték a mides tier 2-t, és konkrét... Hoppá! Atya világ, mi volt az a Viper-től? Mi volt Viper-től az a... Mit néztünk? Atya világ! Viper! Egy-egyel beugrik. 3 item ott van rajta, és eltüntette Masszút és Bussiót. Micsoda 1v2-t láttunk itt, gyönyörű volt. Azt nevezem. Na, hát erre egy replayt kérjünk már, hogy ez Masszú az hogy tűnt el. Mert ahogy elnyomt a Viper a Q-ját, konkrétan az összes HP eltűnt. Wow. Wow. A True 1v2 megjelentkezett.
Nézzük? Ez nem az a fight. Uff. Flash játék ott a masszú ultit. Kemény volt, de Vipó barátot kapják el. Mondjuk van még flash-e, de amúgy jó lesz, nem is kell flash-elni, sőt, ők mehetnek vissza a másik irányba. Buszió ultja ott meg... Hoppá! Az be is szippantotta. Jaj! Kajsza! Beugrik dupla V-vel. Ajaj! Mi a fene? Viper ott azt hitte, hogy meg lesz. Amúgy! Vipó életben marad. Tróval a Hanva-Life, 1 HP. Gyönyörű szép. Wow! Ismét 5. Valamint egy 3-0-ás csere. Ismét nyert egy teamfightot a FlyQuest. El tudják vinni a Baront. El tudják vinni a Sarit. Atyavilág. Jön vissza. Comeback is real. Mindjárt 55 000 a gold, tehát nem lesz gold különbség is. Nagyon kemény. Nagyon kemény. Egyszerűen nem akart elfogyni. Egyszerűen nem akart elfogyni. Nagyon szép volt. Viper ott bement, de nem tudta elvinni. Nem volt elég damja. Sarit elvitték, ugye masszúval. Pinát az, aki bement, de onnan nem fog tudni kijönni. Megpróbálta belopni, de nem jött össze a stíl. Hát a gold az ennyi volt, a 4000-es gold előny, most már ennyi. Ez konkrétan vissza is jöttek, és mindjárt át is veszik a vezetést. Megnézzük a damokat, akkor itt azért lehet látni, hogy azért Kalista az eléggé jót damol. Szép. Basi, nem terveztek akár a későbben beton mercset az MSB-re? Sokan kérték már, beszéltünk róla, de jelenleg még nem volt erről szó, hogy ezt mi létrehozzuk. Aztán majd lehet a következő MSB-re lesz ilyen. Jelenleg még csak magunknak csináltunk egy betonos pólót, hogy legyen egy betonos merchünk magunknak, de így közösen még nem gondoltuk, hogy ezt csináljunk a nézőknek is, de később évben lehet, hogy lesz róla szó. Mostani lanra még biztos, hogy nem. Szóval Balu, 1000 éve nem láttalak, mi újság, hogy vagy? Mi van, Szotyika? Te is itt vagy? Feljössz ide? Gyere. Szotyika is megérkezett, beszélött a munka és a WoW. Hát igen, a WoW-ocska. És mi a Throne and Liberty-vel, az nem szívott be? Mi van, Szotyika, mi van? Jaj, ebédeltél te is most estél? Örülök neki, ha te is kajáltál. Na, hát figyeljetek, a 32. percnél vagyunk, és a flag... Jó, meg! Jenny megszólalt, egyből szaladt hozzá. Annyira rá van függve Jennyre, bármit meghall, valamit csinál, vagy szól neki, így robban ki. Kiúlik a kezedből konkrétan. Tehát ja, átvette a FlyQuest a vezetést igazából a kill számok alapján. A gold az még egy picit 600 golddal el van maradva. Elég jó állnak, meg hát elég jó AP sebzése van. Ott ugye a jungle-ből Mumunak, meg ugye a Cassio-nak, tehát mindenképp kell valami MR pakolniuk, de hát azért itt látom, hogy pakolgatják az MR-es cipőket. Egyszerre lesz Baron is, meg Sari is szinte. Vipót akarják elkapni. Hárman darálják. Nézzük, hogy ebből lesz-e valami. És úgy látom, hogy most azért el tudják vinni. Most el tudták vinni, és most hoppá! Visszanyal a fagyú, Masszú is 1 HP-n ott marad. Megérkezik a Jax oldalról, elkapta. Amumu ott marad. 4 emberes ultija van, de hát azzal nem tud semmit kezdeni. Itt ahhoz képest, hogy a FlyQuest visszajött a játékba. Brutál mód. A Hanva-Life azt mondja, hogy finisheli Viper, quadra kill, és tudják finishelni.
ennyi volt a meccs. Véget is ért. Jön vissza a FlyQuest végig. Egy apró hiba. Elkapták Vipót, elkapták egyesével az embereket, és ennyi. Be tudják finiselni az egész meccset. 33. percnél már fél perc, 40 másodpercig nem élednek újra. 5-0-ás csere. Így a semmiből. Nem is kell semmi baron. Semmi sari. Inkább azt mondják, befiniselik izomból. Egyetlen egy teamfight a 30. percben. Vipó barát volt az, aki ott el lett catchelve. Mennyit számítanak a wardok? Hát ennyi. Wow! Ez nagyon gyorsan véget ért. Egyelőre még nem, ezt végre kimaxolt teljesen egy hetet tolod az ultliget, már megy az M+, nice. Nice, Balú, nice. Ezt ugye kiírtál, ez konkrétan, ez szó szerint. Egy rövid szünetről elmennek, és akkor az Analyst Desk fogja folytatni. Mi azt jelenti, hogy akkor van 3 percem, 4 percem nekem is. Akkor lehet én is most gyors még egy 4 percre elszaladok, de utána jövök vissza az Analytic Deskre, ahol az asztali elemzők megmondják, hogy milyen volt ez a meccs. Hát biztos, hogy ők is ki fognak égni, mert meg fogják dicsérni a FlyQuest-t, hogy milyen jók voltak, aztán meg itt történt. Tehát gyors egy 3 percre elszaladok, és akkor jövök vissza, és akkor folytathatjuk itt a témázást. Meg erre a mikrofon ügyre majd ránézek, mert ezt még nem néztük meg, mert mondom, le is némítom, hogy ne halljátok duplán a dolgokat, jó? 3 perc, és jövök vissza. Red Bull gives you wings.
Nice engage from Zeka going in for the fate seal. One little bit more damage on the quad. The minions finish him off. I feel like if I ult flash him and cast her on W, she will die. Their ball lane is gonna be there. They're killing, they're killing. Actually, wait, I think they're going top, Bwipo. Bwipo, we didn't see them on bridge. I'm gonna clear the wave. I have stacks. Yeah, play for fight, play for fight. I'm going on Kai'Sa. Yeah, he has no cleanse already. Nice. Nice. We want them. Crucially, we want to Viper with the kill instinct. He goes in after Mazu. The bailout is not there in time. Viper with 1v2 shows his fangs. They tried so hard and they got so far, but in the end, it did not really matter. Linkin Park is supplying us with the anthem this year, and I gotta say, this is kind of the perfect way to open up this segment. It's strange because it looked like they were actually going to be able to pull the comeback. The thing that I'm happy about is that we do actually get to talk about the draft without feeling like massive cope. True. Because, listen, they picked a great counter-engaged team composition into the meta champions, and if they would have just been steamrolled, it would have been super easy to flame them for saying, oh my god, look at the gigacomp they left Na, over with welcome back, Yone, itt is Jax, vagyunk. Kai'Sa, Jó. but you could tell it was actually Nagyon jó volt ez a kaja, most már újra vagyok töltve, mehet tovább a következő 5 óra. Mert ugye este pörög majd az MSB is. Na, pillanat megpróbálom rájönni erre a mikrofon problémára. Egy kis türelmet kérek, addig lenémítom magam. I do think they do have a really good idea with compositions like this of what they need to do, and then it's a matter of okay, execution, and you're going up against a team that's so mechanically strong. Absolutely, but I will say, even in some of those skirmishes then, like, I was really surprised that at some of the fights where FlyQuest seemed a step ahead. There was one in the mid where HLE thinks that they have the advantage, which they do. They are trying to push. They catch out. I can't remember who it was. And Zeka goes in. Yeah. He knows he's going to snap back. FlyQuest also knows he's going to snap back. They're already in position and win that fight. Két literes kulac csak. Két literes kulac csak. Ez pont jó, reggel újra megtöltöm, ebédnél kifogy, újra töltöm, és akkor még azt a maradékot eliszogatom, de nem mindig iszom meg azért a 4 liter, de másfélszerezem meg szoktam mindig naponta. But the way you actually like hard win draft most of the time is you just pick better scaling. So if it never bounces over the threshold, you just lose by 10k. And in this case, they actually just made some hand stiff problems at the end of the game. They did, and also at the beginning, we did highlight the jungle matchup coming in, and thanks to the reliable Cisco network, Peanut got all his timing. Na, közben gyorsan meg is csináltam ezt a mikrofon problémát, így már nem fogjátok visszaadni mikrofon menetből is a játék hangot. Yes. Na, és akkor most every second counts, nézzük. Soros pillanatokat. Nagyon jól laktam, nagyon teli vagyok. De jó volt ez. Egy teamfightra leszek kíváncsi a Vipernek itt a quadra killes jelenetére, hogy ott mit csinált, hogy csinálta. Az elég kemény volt, meg az a double kill sztori, azt is azért replaybe lassítva visszanézném. Bam! Igen. Nagyon jól játszottak amúgy. Az a nagyon durván jól nyomták. Nagyon durván jól nyomták. Mindenki csapat jó volt. A FlyQuest-et hát többször elkapták itt súnyiba. De aztán... Hát igen, a HLE csapatok, ők konstans hozták mindig a folyamatosan jó teljesítményt, és a FlyQuest volt az, aki meg néha berobbant. Amúgy ez a teamfight, ez annyira gyönyörű volt. Esélyesebbek nyertek még? Micsoda? Esélyesebbek nyerték meg. Ja, nyerték meg. Kérlek szépen, a világ harmadik legjobb csapata játszik a világ 16. legjobb csapata ellen. Tehát a HLE megnyerte a saját régióját, de megnyerte a FlyQuest is a saját régióját, csak ugye az egyik Amerika, a másik meg ugye Kína, és az egyik különbség a két régió között. Tehát elég durva. Ez a brutál nagy különbség. Majd bocsánat, nem kéne Korea, nem kéne. Tehát a Korea versus Amerika, igazából most ezt nézzük. Mind a kettő a saját régióját ugye megnyerte, és mondom, a harmadik helyen van az egyik a világranglistán, a másik a 16-on, tehát sokkal esélyesebb a Hanwha Life. Tehát én egy 2-0-át mondok erre a meccsre, ahhoz képest, hogy a FlyQuest mennyivel hátrébb van, ahhoz képest amúgy brutál mód
jól tartották magukat, meg nagyon jó kis comeback opciójuk volt itt félig meddig. Egy üzenetet gyors meg kell, hogy nézzek. Maybe the same draft if HLE wants to run back all the power picks they took, or a different counter. Másodperc türelmet, még nem kezdődik itt a vétó, addig egy üzenetre itt válaszolnom kell. Igen. I mean, FlyQuest have always been red side enjoyers too. Even back in LCS, right, when it was to essentially save R5 for the Discord. Whippo counter pick that they want to lock in. So we'll see. Igen. Maybe it's not. They think it's gonna be. I mean, it's still working in that first game. You know, repeatedly he did the thing. Whereas, oh no, you got me. Just kidding. So I do think that is working. Oh, it's so hard. I really want to see them win at least this next game because at least know that it's possible. It is very possible, but the question is, does Azael believe? All right, welcome back, everybody. I always believe, especially when I don't. Jó, nézzük. bLYYYPLAYS-től. Ha, akkor úgy leszik, hogy nekünk itt van egy Hunter Cry-unk, aki megcsinál mindent. Ha a production nem csinálja meg, Hunter Cry megcsinálja. Elég jó vagy. Jó, ezt bezárjuk. Ezt is bezárjuk. Igen. Megnézzük. Erre, csak ezt itt lenémítjuk, közben ott elkezdték a vétót. Ezt ide rakjuk. Ja. Na várjál meg. Hát ebben nincs benne. Benne van. Ebben nincs benne. Pont. bLYYYPLAYS-től. Ez úgy kezdődik, hogy már vége van. Tehát itt pont levágtad. Sajnos, ez pont nem jó, de amúgy köszi. Na mindegy, akkor itt is vagyunk, hogy elkezdődik a vétó. Cassio-ban milyen érdekes. Jónban milyen érdekes, úgy látszik, hogy itt gyorsan tanultak az előző meccs hibáiból, nem akarják az adott karaktereket ismét újra látni. Mondjuk én ennek örülök, hogy új karaktereket fogunk nézni. Nézzük egy Eshi-banna végére. Nézzük First Pick Hanwha-Life-tól. Gnár, Seju, Smolder, akár bármelyik is lehetett volna, de inkább Renektont insta-pikkelték. Jó, valószínűleg Dorán tud Renektonnal is játszani. Mondjuk mostanában még nem játszott vele, de gyorsan meg tudjuk nézni, hogy az LCK és Summer alkalmával azért 7-szer Renektonozott az 57 meccs alatt, és konkrétan 71%-os win rate-je van vele, tehát valószínűleg Renektonnal is azért valószínűleg elég jól fog játszani. At first I thought, okay, he's inting. No, he had the tree. I also thought he was inting. Yeah. His teammate also may have found out. But he wasn't. But he wasn't. The great deception. Kalista going to be locked in for FlyQuest. I say, na. For some reason I'm talking like Whippo. Kérlek szépen titeket. Olaf! 0-2-ben van az Olaf. Kétszer lett pikkelve, mind a kétszer vesztettek vele. Hát megnézzük, hogy Inspired mit tud vele alkotni. Nem tudom, hogy most amúgy ezt stopra akarják hozni, vagy erdőbe, de amúgy valószínűleg stopra ez Vipóhoz fog menni. A Vipó szeretem, hogy ilyen random karakterekkel játszani. Szerintem a stopra fog menni. Nem jungle-be. Peanut meg hát Ezreal pikkelt be, de akkor végül is nem Ezreal lett bele, hanem Zyra. Zyrával biztos, hogy erdőbe fog menni Peanut, és jelenleg most még itt nem játszott vele. Zeka végül is kihozta az Ezrealt egyel később. Megnézzük a Zyrát. Kérlek szépen Zyrával játszott Peanut az LCK és Summer alkalmával, az volt a negyedik legtöbbet játszott karaktere. 5-ször játszott Zyrával. Az egy elég jó kis karakter, amúgy szeretem. Supportnak is jó, meg jungle-be is jó, meg teljesen közül. Szia, nem laj, hali-hali. Jó, a FlyQuest Instant rá is ment Leonára, ugye Busziónak a main supportja, igazából 4 meccsből 3-szor Leonázott, most volt egy Renáta, mert ugye ki volt bannolva Leona, most nem adták meg ezt az esélyt, hogy kibannolják, így hamarabb kipikkelték itt a bannok előtt, és akkor ugye a hála az valószínűleg egy lidest és egy junglert fog bannolni.
Hát Quadro, hogyha rá akarnak menni, hát most ugye Cassioját már kibannolták, Oriannáját már kibannolták, valószínűleg többet nem akarnak, tehát biztos benne, hogy Inspired-re mennek rá. Ott is már kibannolták a 2 main karakterét, mert az egyik az Ivan volt instaban, a másik az Amumu, tehát konkrétan a 4 meccsből ezzel a 2-2 karakterrel játszott. Most egy olyan karaktert fog hozni, amit még itt a Worlds-en nem láttunk tőle. Oké. Ki is lett rakva a Smolder, amit Zeka imád miden, mert ugye a Hanwha Life-nak ott majd ugye egy mides kell pikkelni, meg egy supportot, azért lettek ugye azok kirakva. Igen. Ugye nincsen se Smolder midre, nincsen se Jón midre. Hát Zekának van még egy akalia, mivel itt a Worlds-en játszott, nem tudom, hogy most mennyire akar akalizni. bLYYYPLAYS-től Vol 2, köszönöm, mert biztos, hogy jó lesz. És akkor Sejuban is pörög. Nézzük a pikkeket. Aha, van egyszer egy Nunu. A Fly Quest behozza azokat a karaktereket, amikkel még nem játszottak a Worlds-ön. Senki. Konkrétan senki nem játszott még ezekkel a karakterekkel. A Cassio-val is csak ők játszottak, az Urgottal is, a Nunuval is. A Fly Quest non-stop hozza a meglepetés pikkeket. bLYYnak érkezik a Poppy. És akkor midre meg, hát valami AP fog szerintem jönni, nem hiszem, hogy egy Zirát hagynak egyedüli AP-ra. First Nunu Worlds-ön? Hát az még durvább lenne. Ó, valaki kérte, hogy hol van a Yasuo, hogyha nincsen, vagy hogyha Jón van. Az kemény. 2017 óta nem volt Nunu. Ez kemény. Na, Yasuót meg kell nézni, hogy azzal játszottak, mert amúgy azt hiszem, azt pont megnéztük a Yasuót. Igen, egyszer volt eddig a Worlds-ön Yasuó, ez a második meccs vele. Mondjuk azt az egyet pont megnyerték. Igen. Hát erre kíváncsi vagyok. Poppy ultira is tud ultizni, meg a Zira ultira is. Hát nézzük, ott van Quadnál a Vej. Az ott azért elég jó kis AP damage lesz. Főleg úgy, hogy tényleg itt Leona ulti bejön. Abba egy Nunu belerobban. A Vej is oda tud azért pörkölni, aztán Masu bedobja a Leonát oda. Kemény lesz. Most a Fly készült ezzel. Ez az ütőkártya, mert nincs felkészülve az ellenfél. Hát konkrétan a Fly Quest az előző meccsen is ezt hozta, most is ezt hozta. Valószínűleg ki lett elemezve ez a Hanwha Life eSports, hogy milyen gyenge pont lehet, hogy nem a meta karakterekkel játszani, mert azokat ugye teljesen vágják, hanem olyan karaktereket behozni, amik ellen nem is játszottak, nem is skrimeltek, és így nem tudják, hogy mire számítsanak, és valószínű, hoppá, szemcsepp. Az igen. Jó kis szemcsepp. Hát erre nagyon kíváncsi leszek. Hét éve nem volt Nunu a világbajnokság során. Az mennyire durva? Because in 2017, I wonder if it was old Nunu or new Nunu. I believe it is new Nunu. In 2017? The new Nunu? Azaz, Nunu már jó. Ő azaz. Tépi a Nunu, itt van. Nézzük. Inspired. Minden mozdulatára kíváncsi vagy, hogy játszik, gondolom. Lane swap nem lesz, ahogy látom. Én egy Nunut ismerek, az a Disco Nunu, bemegy midre, és táncikál 0-14-be. Én ilyen Nunukkal szoktam általában találkozni.
Aki Disco Nunúval találkozik, az előre is részvétem, de hát azok szörnyű emberek, de ez most nem az. Na, a Gold Lead a FlyQuest-nél van, oda nézzetek, 5 golddal vezetnek, ezt már csak tartani kell. Nunu was reworked in patch 8.17, which was August of 2018. So the last time this champion was played at Worlds was the old Nunu. First Nunu at at Worlds. Ez az új Nunu először a világbajnokságon. Hát erre nagyon kíváncsi vagyok, hogy mi lesz ebből. Also back in the mid lane, we're seeing the Hui here for quad. This is a very traditional control mage type champion, very little mobility, but a ton Bam, ezek kapja azért a damot. The severing bolt specifically being that long range. Level 2 bot angel. Hát, ugye nézzük. Nagyon kezdő Nunus level 2 meggurítani kell. Hát, megmutathatnám neki, hogy kell csinálni a dolgokat, mert látod, el van téve, de farkasokhoz megy. Valamit rosszul csinál. És ahogy látom, nem is botra akar menni, hanem majd megy a redjére. Nem gurít semmit. Most gurít. Pluty. Gurít csak, nem a lényre. Farmolgat, megvan a 3. Elviszi a redet, full clear-t nyom. Az a Tokió hajsza, konkrétan bedriftelt oda. Nipó azért az összes manáját elpörkölte. Yasuo az lebuktatta a Nunut. Peanut boton van. Aha, érzik a bajt. Érzik a bajt. Az jó. Na itt mi lesz? Majdnem fél HP element. Úgyhogy a HLE van már megint a kékbe, ilyenkor nem cserélnek? A kérdés jó, nem tudom, hogy mi alapján van ez a csere. Nem tudom, mi alapján van a csere. Valószínűleg a másik csapat dönti el, hogy hol szeretne kezdeni, és azt mondták, hogy nekik jó a piros, én csak erre tudok gondolni. Ojoj! Zeka! És ki tud jönni? De gyönyörűen megy. A flash-ét mondjuk kiszedték. Szép volt. Most nem tudom, néztétek-e, hogy Yasuo nagyot ment. Érdekes, hogy a világbajnokságon egy meccsen annyi halál van, mint általában játszott meccs 1/3-ában a First Blood 5 percnél. Hát amúgy változó, nem laj, mert van olyan meccs, ami 14 perc, 14 halál, meg van olyan meccs, ami 20 perc, 0 halál. Tehát amúgy nagyon 50-50. Jó, azért nem 50-50, mert sűrűbben van az, hogy nem ez a kill fiesta, de néha azért 1-2 meccs beesik, ami nagyon dara. Vajon Worldsben vala volt Invade? Ó, Hunter Kai mennyi? Rengeteg, persze. Wow, milyen damja van! De ez még kevés, de most ez jó lesz, mert ott vannak a mobok, Dorán meg Peanutnak is betöltenek a cooldownok, ez ennyi volt, Dorán meghal, bocsánat, nem Dorán hal meg, hogy Vipó meghal, és Dorán így el tudják vinni a killt, és Zyra barát First Blood-ol. Szép, már is 1000 gold lead egyből. Szép volt. Dupla dive-ot kapta. Érkezik a Nunu golyó szerintem. Hát érkezne, de a Poppy pont lebuktatta őket. Tudom, meccsen rámentek, 4-en fly supportja az elején, de megmenekült. Erős túlzás, hogy rámentek. Ők be voltak állva 4-en a redhez, és egyedül a support bement. Face-checkelt 4 emberen, és nem tudták megölni, és kijött a rellel. Nagyon kemény volt. You know, blyyyy with no potion, and it is going to be the steel caps over on the other side for Doran already. Yeah, kind of the ideal first buy for both the top and jungle of HLE, with the plated steel caps for the Renekton, the faded ashes for the Zyra. Zeka miden 6-os. Level 5 100%-on van Fly Quad is, az is elég érdekes. Egy mob kell, és akkor megvan.
Bum! Neki megy a falna. Ez mondjuk elég gyorsan eltűnt az egy darab. Viszont az ott jó lehet topon, csak most nem lesz semmi rá. Oké. Megérkezik a Hamvalájf is, azt mondja, hogy nekik is kell egy. Abból mondjuk 2 is lesz, mert Inspired ott hagyta. Mondjuk egy gyorsan ellevett, az neki teljesen jó, az elég volt. Mi történik itt miden? Level 6-ot kiszedte. Mennek a sarira. And he's down very low, so bLYYYPLAYS going to be stuck in this spot where he has to take a horrible recall and is going to fall further and further behind, which is, of course, that massive concern when you are playing Olaf. Topon ott Vipónak annak, de nem tud mit csinálni vele. Na, mondjuk a Nunu megcsinálta azt, hogy el tudott vinni egy Void Grabot is, meg elviszi a sarit is. Bam! Harapás smite, plüty! Jóha. Topon jó lesz, ahogy Olaf odaérkezik, meg fog halni. Nagyon, top lane nagyon lehetetik. Egyszerűen nem hagyják meg az esélyt neki. Úristen, gyönyörű. Gyönyörű, de ez most ugyanaz lesz, mint az előbb, hogy megint ott van a sok mob. Nem tud annyi HP-t visszaszedni. Szegény Vipót nullára etetik. Esélyt sem adnak neki. 1000 golddal szaladnak már topon. 650 az erdőben. A pléteket viszi 1000-rel, 2-0 az állás. Hát topon nincs szerencséje Vipónak sajnos. 30 Lassittel van lemaradva. Most már így kikerült azt a bokrot. It's going to be so hard, and honestly, it's just a jungle gap from Peanut here. You know, Inspired playing this champion that is so well known for jungle gap. Hát Peanut az egy dolgot akar, topra bemenni. És topon ott le is etette. Jó volt mind a 2 dive, mert rengeteg mobot volt a turret alatt, és nem kellett neki kibekkelni, tehát annyira jól be volt setupolva az egész, hogy teljesen. Now we've got problems. 2 minutes from now, second set of grubs is spawning, and it's already a 2-1 lead for HLE with that first set. A topos nincs topon, ez egy nagyon szép mondás, és ezt szokták ilyenkor mondani valószínűleg, igen. It's a difficult early game for FlyQuest to find themselves in. 2000 gold diff. Egyre jobban növekszik a gold diff, de nem baj, mert ilyet láttunk már. Aztán ugye mégis vissza tudtak jönni. Nézzük. Ujj, hát ez gond nélkül. Akartam mondani, hogy gond nélkül el tud flashelni a Renekton, de akkor még pont nem volt flash, pont most fog betölteni a flash-e. Bocsánatot, nem láttam azt az egy pixelt, ami még ott van. Wow, Doran! Nagyon szépen levadázták, ez egy jó támadás volt. His flash was coming back up as well, so that really was the last possible chance they had to make a play happen, and it does claw some semblance of quality. Konkrétan a flash előtt 5 másodperccel tudták betámadni. Ez jó volt. Nézzük azt a Leona ultit, el akarják-e nyomni? Nem akarják elnyomni. Világos, Vardja ott van, atyavilág. 2, 4, 5 Vard van. Második Void Graboknál. Látszik egy most nagyon nagy prió. Közben megérkezett a lane swap, ugye? Toposok lementek botra, botosok feljöttek topra. És hát a Void Grabok a cél. Yeah, and I think honestly he just didn't want to chase that far. You know, I think he is just kind of canceling it out basically. Ajaj. Azt mondják, hogy erre nincsen prió, teljes mértékben elengedik.
Közben Vipónak nagy a baj, nincsen ghostja, de hát semmit nem is tud csinálni, ez nullára megeszi. Ajjaj. Ajjaj. Igen. Most meg Vipónak pont nem volt ultia, pont egy picit később jött be neki is. Hát igen, ezek nagyon unlucky dolgok. De hát pont az ilyen kis apróságokon múlik minden. Nézzük, hova megy az Olaf. Olaf midre kitépézett. Úristen. 4 darab blyy-os vezet. Tehát konkrétan az összes lane vezet, ha megnézitek. Az összes lane vezet. Itt azért kijöttek az ultik. Ezreal kinyomta a flashét meg. A Cleanse-t is. Masszú beszívta. Buzziót berakta oda, bedobta. Viszont ez sajnos egy halálba lett küldve. Egy-egy a csere, az nagyon szép flash kellett Masszútól, mert ott azért el is viette volna. Szép. Honestly, at the end of the day, I still think it's very positive for FlyQuest. You went 1-for-1 when you're heavily down in gold. You got the TP off Zeka, you got Flash off Peanut, you got both summoners off of Viper, you got the Ignite off Delight. You know, they did force out a lot. Viszont így a sarik állása 2-0. Ez még akár jó lett a FlyQuestnek a picit későbbiek során. Mert ugye a Baront is simán be tudja lopni egy jó kis harabdálással, meg smite-tel egyszerre. Ez jó volt nagyon. Szép volt az ulti, szép volt a Cleanse is. Igen, Zeka meg megérkezett hátulra. Áll neki. Hát ki lettek nevetve ott egy picit. Hát nem tudom, hát 3000 gold különbség van ismét. 2 perc alatt 1000 goldot valahogy össze tudnak szedni a blyy-osok. Most lesz 14 perc, még azt az egy plétet ott beviszi, az is egy plusz gold oda. Boton is talán tudnának vinni. Itt próbálják a Renekton megenni, Renekton 2-1-be van. Viszont ugye az AP és meg a tank bajnok el tudták kergetni, kiszedték a flashét. Topon, ó, micsoda flash. Menekül, nagyon szépen. Van ultia, akár jó is lehet. Visszaugrott. Ó, de gyönyörű outplay Zekától. Atyavilág. Atyavilág. Zeka mennyi időt tudott húzni. Ez egy elég szép jassó gameplay volt, nem tudom, hogy néztek, a világ összes idejét meg tudta szerezni. 1v2-be Viper dive. Egy ulti kijön, de hát ez ennyi volt. Gyönyörű. Hát ilyen 2v1 volt azért. Elkapták. Tudták, hogy nincsen flash-es a Cleanse-je. Szép volt. Masu rendered them down to a couple HP in the Ignite is what gives that shutdown gold over. You would have really loved to get that in the hands of Masu. Hoppá! Vipó. Mielőtt még ott meghalnál ügyesen, de nem fogsz, mert ott volt egy kis help. Szép. Ez jó volt, 3v1, kellett a TP is Squattól. Herálda a midet befejelték, ismét plusz egy turret zsebben a mides. Topos után mides, és egyből utána a botos is megvan, tehát 3 darab tier 1-et gyorsan el is vittek. Tehát a 3-1 a tornyok állása, és hát igen, az a 2500 gold különbség ott van. 2 perc múlva lesz csak
Sari. Elteleportál. Hoppá! Szép volt. Ez szép volt. Doránt lekenték. Le lett rútolva. Megszakított a teleportot a dobálgatástól. Happens, I guess, but definitely not one you want to see. As not only do they get the kill, they make him waste his teleport. And FlyQuest are slowly closing the gold gap. It was an over 3,000 gold lead like 6 minutes ago, which is much more important than it is at this point in the game. And FlyQuest are the ones with the extra Nagyon jól megszaladtak, aztán megjönnek vissza, de hát azért ez a 2500 azért az nem olyan rossz. Damage? But by going for that play in bot, there wasn't actually anything for Hanwha to cross-map. Ez kemény. Topon brutál adok-kapok van. Vipu, érted? 2-3-ban van, top damage. Non-stop fight pörög ott. 1 perc múlva, kevesebb mint 1 perc múlva érkezik a harmadik sárkány. Ezt nagyon gyorsan a FlyQuest el tudja vinni. Kérdés, hogy felállnak-e rá, vagy sem. More in this second game than it did at the same time in game number 1. Remember back in game number 1 when we were at a similar point, Isaac, you and I were praising like, hey, if you're going to tell me that in this head-to-head, FlyQuest is only down 1,000 gold, that feels pretty good. This time around, even if they are clawing their way back, it's still 2,500 miden, mindenképp. Botra mennek, viszont a Renektonra le kellett mennie. Vipónak. Az igen. 9-3-as KDA-ja van. Masszú barát azzal a Kalista Adikerivel. Na, meg is érkezik a Shari fight. Oké, Dorán fog érkezni lentről. Nézzük, tud-e valamit. De jó az a Leona ulti. Poppi elütötte a Nunut, az nagyon jó, így Zira ki tudta hozni. Ez gyönyörű volt, és így viszont véget is ér a dal. Így véget is ér a dal, viszont nem, olyan súlyba ugrott, aztán meghal. Hoppá! FlyQuest visszajön. Masszú szerzi a killeket, az kiszedi mindjárt az elbetűvel, de nem meghagyta a Vejnek. Azt mondták, kell az AP damage 3-0, még többet. És így egy lénen visszaszerezték a vezetést. Kemény. A sárkány mit ad, meg mit ad a fenti boss? A sárkányok között van azt hiszem 5 vagy 6 különböző sárkány. Van, ami movement speedet ad, van, ami armort ad, van, ami HP regent ad, van, ami damage-et ad, tehát attól függ, hogy milyen sárkányt ütsz le. Tehát itt lehet látni a sárkányoknak az ikonját, mindegyik mást ad. Ez a fenti boss, ez meg igazából 3 percig ad egy olyan erősítést neked, hogy oda mész a mobok mellé, akkor a mobok ilyen lila aurával fognak rendelkezni, és akkor tudod, hogy egy barom buffos ember van a közelében, mert ilyen lilák lesznek, és sokkal több lesz a HP-juk, sokkal több lesz az armorjuk, tehát abban a 3 percben te nagyon könnyen tudsz tornyokat pusolni bármelyik lénen, hát akkor szoktak mindegyik lénen megindulni, és akkor az erősebb mobok miatt ugye az ellenfél nem tudja leütni, te meg tudod freebe vinni a tornyokat. Tehát eléggé hasznos, meg ugye goldot is ad. És ugye, hogyha 4 sárkányt elviszel, vagy 3 sárkányt elviszel, a 4. sárkány az a soul, ami azt jelenti, hogy az brutál nagy erősítést ad. Tehát, hogyha mit tudom én, a piros ikon az infernál ikon, hogyha a 4. sárkány az nektek, akkor az a sokkal erősebb verzióját kapod meg. Tehát mindig a 4. sárkány az egy erősebb buffot ad. És mikor ez a lila torony fejlős lényke, úgy van, hogy 3 része van ebben, amik ide spawnolnak. 6. percben spawnol le a Void Grab, az a 3 kis csemete,
Az, hogyha egyszer megölöd, akkor azok még egyszer leszpónolnak. Azok arra jók, hogy minél többet elviszel azokból, annál több dotot tudsz rárakni a tornyokra minden egyes autóatakkal. Közben várjatok, mert itt brutál nagy teamfight is lehet, és akkor mindjárt mondom tovább. Hoppá! Ott a Nunu! Ott a Nunu, abba kell, hogy hagyják a baront, vagy átveszik? A Nunu az biztos be fogja lopni a baront. Ott van, Nunu el is vitte a baront, ennyi a baron. A baron be van lopva. Delight meg fog halni, onnan nem tud kimenni, Peanutnak ki kellett flashelni, Doran már nem tud, de mondjuk de még Dorannak is van flashe, még ő is el tud menni. Hoppá! Hoppá! 2-1-es cser, és a FlyQuest sokkal jobban jött ki. Átvették a Gold Leadet, és a Nunu működik. A Nunu úgy látszik, hogy működik. Gyönyörű. És látod, ez itt a moboknál itt van, ez a Baron buff ikonja, amit van a karakterek alatt, és akkor így néznek ki a mobok, többet sebeznek, gyönyörűen kiszedték Zekát, nézzük, hogy lesz elég damage rá. Aha, nézzük, hogy abba belehal. Pont nem halt bele. Quad menekül Doran teleportja elől. És ennyi volt, ott még Buzzió elment. Picit visszajöttek. Kemény volt. Hát lehet, hogy a Hanvalájt egy picit eltróvolta itt ezt a részt. Igen, a FlyQuest az előző meccsben is amúgy nagyon jól csinálta. Ja. Ennyi volt. Ők a Baronra mentek. Gond nélkül be tudja lopni. A Nunu az ebbe erős, hogy tud egyet harapni is, meg egyet smite-olni is, és kemény. Szép volt nagyon. Itt meg egy picit túltolták, hogy nem a tornyot vitték el. Ja, tehát akkor gyors visszatérve izéhez, a Void Grabokhoz, amiből a 3 kis mitmirügy van. Először 3-at megölsz, aztán egy pár perc múlva azok visszaszpónolnak. Tehát, hogyha 6-ot elviszel, akkor egy toronyra rájutsz egyet, akkor ilyen kis csemeték leszpónolnak melléd, és akkor azok így neki szaladnak a toronyra. Tehát be tudod dotolni a tornyokat, és nagyon durván tudsz tornyokat vinni. 14. percben jön le a Herald, amit ha egyszer megölsz, akkor az tud egyet vagy akár 2-t fejelni a tornyokba, és az ilyenkor a fél HP-et leviszi, és a 20. percben jön a Baron. A Baron után, ha az véget ér, akkor mindig Baron spawnol, a Shari az 5. percben jön be, és azon 4 perces cooldown van, azt hiszem, vagy lehet, hogy 5, most ezt hirtelen nem is tudom, és konkrétan a FlyQuest az megőrült, tehát viszi durván a Hanvalájfot. 2-0-es csere, bevitték a mides tier 1-et, és Zekát, Peanutot úgy kiszedték, hogy nem is tudtak elultizni se, flashük ugye nem volt. Nagyon jól nyomják most, a FlyQuest az jön vissza, 2000 golddal vezetnek is. Kemény. El is viszik a sárkányt, ez a 3. Shari. Mi azt jelenti, hogy a 4. sárkány az mindig ugyanaz a Shari, mint itt a 3. náluk, tehát a következő is ugyanúgy Cloud Shari lesz. Tehát egy Cloud Soul lesz. Ja, 5 perces cooldown van a sárkányon, itt nagyobb felül most lehet puskázni. Azt mondom, Baronon van akkor 6. Blyy, ott mit csinált Doran, amikor a Nunu boton akar gankelni, és Doran elkezdett tépézni, ott mi volt? Hát igen. Doran azt hitte, hogy ki tud teleportálni úgy, hogy a Nunu nem szakítja meg. Csak ugye a Nununak a dobálása az drútol, és így megszakította a teleportot. Nem vágta Doran, hogy a Nunu meg tudja szakítani a teleportját, mert az elképzelés nem lett volna rossz, mert csak a Nunu volt ott, és ugye Nununak ugye nincsen stanja, de a kis dobálgató spell az rútol, ezáltal az ugyanúgy megszakítja a teleportot. Ott ez volt eddig. On the HLE side, and HLE is getting pushed back, but of course they do still have some really strong members on this team, and they could potentially just fight their way out of this. Peanut obviously TP átmegy, a sima az AA. Hát a sima autóatakot nyom, akkor az nem szakítja meg, csak a stun, root, meg ezek szakítják meg a teleportot, az autóatak nem szakítja meg. Hát egy olyan karakter üt téged, ami csak autóatakkol, akkor az... Ó, Nununak milyen speedje van. Hoppá, itt nagyon mennek Viperre, Leona ult is kipörgött. Pillanat srácok, egy szek, végén egy üzenetet gyors válaszolom az MSB-vel kapcsolatban.
Now, blyyyy putting some damage into Doran here, getting a little bit of vengeance for the early game, but Viper is ready to back up his top laner. FlyQuest contesting for the enemy blue buff. There is vision inside this blue buff brush. True shot barrage shot out, but it ain't gonna matter. Blue secured there for FlyQuest, stealing away another mini objective from HLE. Now, we don't want to see FlyQuest make the same mistake that they did before, where they failed the siege, and then they were just picking up camps on the map, because HLE, look, you can already see it, Peanut, in the window that you're recalling, moves out onto the map, getting vision control. He's using the window and timing that he has to get information and gather opportunities. And that was how FlyQuest got punished in the previous game, so now they need to focus and start pressuring through 2 lanes to gain more control. But one of the massive differences between last game and this game is that last game was HLE, this game it's FlyQuest that are, right? So they have the ability to show up to the objective, force their opponents to come into them, and you look at all this supportive itemization between Inspired and Boostio. They have double locket, they have a redemption on the Nunu here, and they're building for this style to really just enable their carries to try to stop that initial burst of damage that's always going to be coming out from HLE's comp, and then to allow them to take over. 8-12. Durva. A FlyQuest nagyon jól tartja magát. So carefully, positioning very well, pumping out damage, and if they can enable him in these team fights, he is going to be such a problem for HLE. HLE. Baron újra leszpónolt. Nézzük, hogy a Baront elviszik-e. Elkezdik egyáltalán. Valószínűleg amúgy a Nunu miatt, amíg a Nunut nem ölik meg, amúgy szerintem nem nagyon akarnak még egyszer Baronoz, mert tudják, hogy ugyanezt fog bekövetkezni. Tehát a HLE-nek konkrétan a Nunut meg kell ölni ahhoz, hogy a Baront azt nyugodtan tudják elvinni, különben ugyanúgy lopás lesz. 1 perc múlva jön, másodperc múlva jön a Soul sárkány. Ez a 2 fő objektív van. Addig csak a léneket picit bepussolgatják, semmi más, vardokat clearelgetnek. Max... Aha, Vipó is megy topra. Összes lént visszapussolják. Joshua boton van, de ugye van teleportja. Ajaj. Ajaj. Nunut elkapták, Leona ulti kijött, ott úristen, ott nagyon durván. Doran, Dorant eltüntették. Dorant eltüntették. 5-en vannak a Baronon. Joshua az botot pushol. Ő azt mondja, őt nem érdekel, a Baront vigyétek, én beviszem a botos tier 2-t. Ezt a Baront, ezt meghagyják. Ez ennyi. Ezt a Fly... Sőt, még el se smite-olt rá a Nunu. Bevitték a mides tier 2-t, a botos tier 2-t. Oké. HLE elengedte a Baron, cserébe 2 tornyot elvittek, ezáltal kicsi gólt visszahoztak. Zeka! Úristen! Zeka nem tudott kiteleportálni, a Nunu ismét elkapta. Hiszen nem tolhatja túl, mert a többiek nagyon le voltak maradva, brutál nagy move speedje van már. Úristen, mi van itt? A Nunu az most nagyon nagyot megy ezen a meccsen, csak mondom nektek. Közben topon viszont bevitte az Olaf a tier 2-t. Renekton topot defel, a Sarit elkezdik, Renektonnak teleportálnia kell, Olaf már itt van. 5-en itt vannak, viszont a HLE azt mondja, szevasz, vigyétek, tiétek, tiétek. Dragon Soul a FlyQuestnél, a Baron a FlyQuestnél. 2 percük van visszatolni a léneket, és most nyomni. 6 perc múlva érkezik a következő sárkány, az megint egy másik sztoris pakó. Elég sokféle sárkány van ebbe a játékba. A következő az a legdurvább. Az a legdurvább. Exactly, they can put this pressure on, and even if you're looking towards a potential bailout of an elder flip, well, it's not a flip. You're playing against Callisto, you're playing against Nunu. Nézzek be oda. Hopp, Nunu most észrevette a pinket, de azt mondják, nem foglalkoznak azzal a pinkkel. Gyorsan pusholniuk kell itt, amíg tudnak. Botos tier 2 megvan. Plusz 750 a zsebbe. Mennek boton tovább. A Nunu mindjárt berobbant egy nagy hógolyót. Ezért ki kellett ugornia. A tornyot azt nagyon simán beviszik. Renekton érkezik botról. Quad nagyon hátul van. Renekton megpróbálja egyhitelni. És Quad ki tudott ugrani. 4v1-be marad Renekton. Doran nem hal meg. Quad hazament, de vissza tud teleportálni. 2 az 1-ére eddig. Jó, nagyon szép. Vipernek nagyon jó damja van.
Húha! 2-2 viszont botot be tudták vinni. Bocsánat, nem 3-2. Igen, a FlyQuest egy picit tovább ment, túltolták, de elvitték a botot. A Baron az lejár. Igen, itt azt hiszem, blyy volt az, aki végig kikergette őket. Ami hát egyrészt jó is volt, igen, ott pont nem halt meg Viper. Ha ott Viper meghal, tudták volna finishelni a meccset. Ennyin múlik, ezen a kis apróságon. Nem volt az olyan rossz. Nem volt az olyan rossz. 4000 golddal vezetnek, a Baron lejárt. Igen. Na tehát igen, a következő sárkány spakó. Ez az Elder sari, ami akkor jön, hogyha a Soul sárkányt megölte. Tehát ha már 4 sarid van, azt megelőzően nem jön még egy Soul, nem jön az Elder. Az Elder sari az arra, hogy sokkal erősebb vagy, és ha az adott enemire, aki te ráütsz, és a HP-ja azt hiszem 5% HP alá megy, instant megölöd. Tehát tök mindegy mennyi HP-d van, azt hiszem 5, de lehet, hogy mit tudom én, 6 vagy 7% HP alá megy, akkor instant így bam, berobbansz. Tehát egy teamfightban te low HP-s vagy, és egy picit túltolod, akkor nem tudsz egy HP-vel lejönni, mert instant berobbant az a sárkány. Tehát azt elviszed, akkor brutál mód erős leszel. Közben ugye a botot nagyon durván bepussolták, most jönnek itt miden, Delightot elkapták, a Poppy nem tud kijönni, itt is vannak 5-en, miden 5v4, mehet a finishre a FlyQuest. blyy megy Peanutra, blyy tolja végig az egészet, megint ugyanaz van, mint az előbb, a 28. toronylövést is már letankolta, és még mindig jönnek vissza a shieldek gyönyörűen. Meg kell várniuk a következő vévet, a mobokat. De hazamegy. Olaf hazamegy, teleporta, majd visszajön. Mindes túrát már, egész topos túrát még fullon van. They should be in a position to really steamroll, but HLE have demonstrated the individual prowess and their ability to outplay in the 5v5. So even though they had a numbers advantage, they used a lot of their tools to get that initial kill, and they wisely said, let's not overforce. Kemény. 45 másodperc a Baron. Lehet, hogy most nem próbálják meg a izét. Lehet, nem próbálják meg most a pusholásra, nem megvárják a Baront. Harmadik Baron után meg még ott az Elder is, és azzal már biztos, hogy tudnak finishelni. Topon van egy 3300 gold különbség az Olafra. Nagyon durva. Ahhoz képest, hogy 0-2-be volt az Olaf. Nagyon szépen visszajött. Baron jön, 5-en rajta vannak, Yasuo bottom van, Yasuónak van TP-je, tud jönni. Hanvalány is azt mondja, hogy jövünk. Jövünk és érkezünk mi is. Érkezik Yasuo, ez egy 5v5 lesz, a Baron fél HP-n. Kalisztának már rengeteg át, az a Baron az offos, azt elviszik. Na, és akkor 5v5 utolsó teamfighthoz érkeztünk. Doran beugrott, konkrétan hát semmit nem fog onnan tudni csinálni, Dorant kiszedték, Massu nagyon szépen leszedi. Oké, Busio egy picit túlságosan beugrott. Többiek nem nagyon jöttek, itt valami kommunikációs probléma volt, mert Busio beugrott, a többiek meg 4-en le voltak maradva, mindegy, ők hazamennek. Elder az érkezik, de nagyon sok HP van, azt nem tudják gyorsan lepörkölni, addig meg ugye a FlyQuest vissza tud jönni. FlyQuest jön, érkezik. Oké. Jön a teleport is Vipótól. 12.000 HP-je van még. Oké, Zeka ott van. Zeka berobbanhat. A Nunu, igen. Quadot kiszedi, Zeka nem, de egymást megölik majdnem. blyy ott van a világ végére és kergeti az embereket. Aha. Vipernek elég jó damja van.
a világ végéről tud damolni, közben boton meg már ott vannak a mobok. Boton bejöttek a mobok, be is tudták ütni az egyik tornyot, ha jól láttam. Viper 5-2-ben van, meg majdnem maxos az Ezreal. Viszont a Flyquest ugye el tudta vinni az Eldert. 2 percig van Elder, másfél percig van Baron. A Flyquest brutál mód fel van buffolva, 7000 golddal vezetnek. Most. Nunu Jungle, 7 éve nem volt Nunu Jungle a Worldson sajt. 7 éve nem volt világbajnokságon Nunu. Utoljára, amikor volt Nunu, az még a régi Nunu volt. És brutál nagyot megy ez a Nunu Kalista kombó. Belopják a Baront, elviszik a sarikat, mindent elvisznek. Brutál, hogy tud működni. Nem tudom, hogy mi az, hogy okkal nem volt Nunu, most van, és nagyon jó. Működik. Működik. 2-1-15-ben van. Ez egy működő jungler. Nagyon kemény. Remember, the Elder is only active on Kalista, Leona, and Nunu. You don't have it for the Hui, you don't have it for the Olaf. Flyquest now grouping up here in the top lane. Bottom lane inhibitor exposed. Na nézzük. Utolsó teamfight topról. 3 hősön van Elder buff elméletileg, de hogy én is 2-t mondanék, szerintem Kalistán meg Nunu van csak. Nem tudom, hogy azóta Bushió újra élette. Topot simán beviszik, 5 másodperc még a Baronból. Mennek tovább. Most jár le a Baron buff. Jó. Az Olaf beérkezik. Nem tud menni. 1 megvan, 2 megvan, 3 megvan. És ennyi. Véget ér. A Flyquest elveri a Hanwha Life-ot. 5-0-ás csere. Viper egyedül ezt már nem tudja kiszedni. Ennyi volt. Ennyi volt. Hozzák a mobokat. 1-1. 1-1. Adottabban ilyenkor írják, hogy GG. Hát itt is lehet, hogy írják, hogy GG, de hát ez már befiniselik azon a 5 másodpercen, mert nem múlik. Azért egy versenyen nem adnak fel meccset soha. Very nice. Ez nagyon szép meccs volt. Ez tetszett. Hát nem gondoltam, hogy ilyen jól meg lehet játszani ezeket a karaktereket. Először ők hozták be Cassiót, előttől ők hozták be Nunut. Mindent behoznak, és minden működik. Bom! A spanom az a jobb oldali, ez olyan energiával tolja, hogy csép befeszül mindene. Durja neki ezerrel. Kemény. Ez még a torka is belefájdul abba. Hogy nyomja. De jól nyomja. Semmi barátra emlékeztető. Ő nyomja még így a darát. Erre felásra nem készülhettek? Hát az tuti. De hát mondjuk az első meccsen amúgy relatív... Hát most nem azt mondom, nagyon kikaptak, mert az nem lenne igaz, mert ott is volt comeback. De biztos számítottak egy teljesen új forgatókönyvre. Ha esetleg kikapnának, akkor valami teljesen más kell kipróbálni. Az ez volt, és működött. És tök jól működött. Kemény, hát alkalappal GG előttük. 2,5 perces szünet. Én is kimegyek mosdóba, mit tudom én, iszok, sétálok egyet, jövünk vissza a harmadik meccsel. A mai nap utolsó meccsével, és akkor utána még nem tudom, mi lesz a program, mert az MSB az csak 21:30-kor fog kezdődni, és ott 20:30-tól van vele melon, vagy 8 órától, tehát utána lehet, hogy még fogunk egy kicsit lolozni. Jó? Ennyi a sztori, mindjárt jövök vissza, és folytatjuk. GG. Börb. It's in my nature, I roll alone. I like the danger. I go renegade, I
meditate. I just level up, I just elevate. I'm underrated, but I'm undefeated. I'm imitated, but never repeated. Hunger inside of me, I gotta feed it, so I stay relentless until I succeeded. I'm sending a warning to my rivals. This ain't a war wage for survival. Homie, I came here for the title. I can feel it in my veins. Raw power unchained. This world is mine for the taking. This world is mine for the taking. I can feel it in my veins. Yeah, I came here to reign. This world is mine for the taking. This world is mine right now. I am a god. I am a god. I am omnipotent. My powers unlimited. I am a god. I am a god. My energy's infinite. I feel like I'm limitless. I am a god. I am a god. I am omnipotent. My powers unlimited. I am a god. I am a god. My energy's infinite. I feel like I'm limitless. I am a god. I am a god. My powers unlimited. I am a god. I feel like I'm limitless. My powers unlimited. I feel like I'm limitless. FlyQuest are one game away from qualifying to the quarterfinals of Worlds 2024 in their 2-1 matchup against the first seed of the LCK, and they beat them with Nunu. Did you think you were ever going to hear this sentence? I'm not going to say the #1 seed of LCS. Just maybe 2 years in a row they're going to make it in from the 2-1 match. It's crazy. I would argue that this one would be more impressive, and I think you would agree. Yeah. I know you can't help bringing it up, but this is crazy. I mean, listen, especially, they're the most unserious, serious team that I've seen maybe ever, because, like, Nunu aside, blyyyy was in a hole that game. He got 2v1 dove at level 5. He got killed again later in the game, and then he was the first one to level 18. It doesn't actually make like that much sense, but the way that, and Emily and I were talking about this during the game, the way that FlyQuest actually play side lanes and get experience for blyyyy like from 20 to 30 minutes is it's incredibly good. And blyyyy keeps doing it. It doesn't matter if it is a suboptimal pick or he's in a suboptimal position or something happened in the game that isn't really that great for them, right? And it's not all him, of course not. It is definitely a group effort, but I mean, he's playing out of his mind in these team fights. I think it's absolutely a group effort, right? Because we talked about, again, top of day. We talked about it in the previous game with the composition they brought out. This is a team that it's their own Nos, welcome back. Versus Itt is vagyunk, ki is ment a FlyQuest a friss levegőre, laptopon nézik vissza a máseket, kis gyümölcsöt nyomatnak, kicsi banán, kicsi, mit tudom, mi az ott? Mangó? Vagy mit eszek? Mit eszik? De ez jó. Egészséges kajákat esznek, jókat nevetgélnek. Erről van szó. Helyes. Maradjanak ebbe a flowba, és akkor valószínűleg a következő meccs is jó lehet. A kérdés, hogy a Nunuban látjuk-e majd? Vagy megint megpróbálják ezt a Nunut. Hát ha a Nunuban nem fog pörögni, akkor lehet, hogy még egyszer behozzák amúgy, mert mondom, a Nunuval annyira jól tudták az objektíveket elvinni, hogy konkrétan ezen múlt az egész. Nunu volt a fő kulcs, a másik meg, hogy az Olaf mindenkit el tudott hátra kergetni, és... And he's just going to root him in a teleport every time. That was mind-boggling that happened. And okay, so here igen, az a Renekton TP-s, amit megállított, az is kemény volt. Have done a great job of banning out this, right? But little did they know that this is essentially just Ivern. He's just going to build the same items. Yeah. Exactly. But they don't know exactly what it does, so it works. I mean, there are high elo Nunus. That's the weird thing about this, but not necessarily that are going to play in an organized team environment. So, I mean, ez kemény, a laptop össze van kötve, ott az egész kivetítőt, amit bármit rárajzolsz, az ott instant ott volt mellettük. Yeah. But it's amazing to watch. I will say two things can be true at the same time, which is that FlyQuest is coming in here absolutely prepared to play their own style, holding their nerve in these long games that are hard to finish out. And there are some things from HLE that we have seen that
some decision making I'm gonna say that I feel like hogy is out izé. of character at times. Two things Flyquest-es papír, Flyquest-es merch, Hanvalájfa, Mizu. Semmi izét nem hoztak ide? I don't think they're tilted. I do think they have been a bit disrespectful, I'd say, of like how they've been playing. They really do believe that they are better mechanically, and I would agree with them in that regard. But I think you see that here, right? With a lot of the way that they've been over chasing and over diving in a lot of fights. Game 1. Yeah, and behind us we actually have game 1, and you can see how it looked like FlyQuest was actually going to win when that goal graph just like dipped down right there, because they had this great counter-engaged team comp into HLE, which was full dive. Ez volt az első meccsnek a statisztikája, mielőtt valakit összezavarnának itt ezek a grafikák. Ez a második. 20. percnél átvették a vezetést, és onnantól kezdve vége. Onnantól kezdve esélyük nem volt. And twice, early game isn't like perfect. I would say it's not that good, right? But the fact that it doesn't matter is so valuable. The fact that you have shown that in the face of these players that everyone thinks that are mechanically stronger, that should be better, you hold your nerve in the most important team fights. I mean, Viper was a machine also in that last game, right? These are not easy fights to fight out. Ez ugye a nyom, és a kevés volt. One where they lose the Drake, but they win the fight. And this has now happened enough for me to think that perhaps they could be the better team in the series. I think they could be the better team if they keep getting these strange matchups. Like, one thing that we didn't talk about as much as we're talking about the Nunu is, like, what is this Yasuo doing in this team composition? It doesn't really make any sense. And as this fight plays out, even though Nunu got knocked away and couldn't get the Drake, you see the Yasuo fly in and really do absolutely nothing. Na, ez már az élőkép, hogy visszaültek, vagy? Ja, igen. I don't know how you and Emily feel, but I'm Kis cuki pettye van. I came into this with very low expectations. I was thinking, okay, maybe FlyQuest Neki hozott magával egy kis kabalát. maybe they can cheese a win. Lehet. Ja, visszajöttek, ezért átváltom a izét. Bocs. Átváltjuk ide a kamerát, mert ez lesz a vétós kameránk. De még itt először megnézzük, ez volt az első Baron Steel. Mennyire szépen kidodzsolta azt a Poppy ultit. És ez mennyire kellett, hogy ne repüljön el a világ végére. Ilyen kis apróságokon múlik az, hogy csak golyót gurított be, és aztán instant backcast, a Poppy meg ugye instant ultizott rá. Kemény. Lob HP-vel el tudtak ketten menekülni. Yeah, I mean, I'd say less of that here and more of I do think they fully believe that they're the better team. I also don't think they've been performing super badly individually. Hanvalájf select blue side. Akkor ezt a Hanvalájf dönti el. Valaki kérdezte, hogy melyik oldalon vagy. Te döntöd el. Melyik oldalra akarsz állni. Specifically that late game and the last one, and I don't know, man. It depends on how you approach it, right? Because on the one hand, you could be like, well, és az azért érdekes, mert amúgy itt van egy ilyen statisztikánk, amit itt meg tudsz nézni, hanem hogy elég jó statisztika, és hogyha megnézed, blue per red side, win rate. 60% win van a blue side-ról. 10%-kal, amit nem is 10, 20%-kal többet nyernek. It's actually super interesting that HLE decided to stay blue when FlyQuest has a strong preference to red, and I think has outdrafted them both games. I asked him before, but I'm going to ask him again. Azale, do you believe yet? Of course I believe. You have to. I feel like after those first two games, FlyQuest were really competitive in game number 1. And in another world, they could have actually won that first game, you know, had they not gotten picked, had they gotten another 5v5. But going into game 2, you know, you're just hoping, hey, maybe they can be competitive again. But game 2, I think, was so impressive. And now you're coming into a final game. Hajrá, Vipo! Nem is tudom amúgy. Tetszett, amit most láttam tőlük. Hát egy az állás. Utcsó game-re ti kinek szurkoltok? Mi lesz belőle? Mi lesz a vége? Korea vagy Amerika jut tovább? Negyedikként a top 8-ba.
Na, a bannok, az Ivan, szokásos, Renekton, szokásos, Aurora, Jón, ezek voltak. Na most a harmadik bannok lesznek az érdekesek, hogy mire mennek rá. Kalisztát kiszedték, hogy legalább egy legyen az, ami nagyon sok dárdát beledobál az objektívbe. Így viszont, hát a Nunu bent marad, de nem tudom, hogy így akarják a Nunut. Blyy smolderezni akar? A szódad a bannok alapján az előzőbb is ezeket bannolták, és ott sem akartak smolderezni. Viszont Zeka is imád smolderezni, és bent van és ők a first pick. Tehát Jón nincsen, nem van a first pick, mi lesz ezzel vajon? Viszont Jaxet kirakták. Érdekes ez a Jax-ban, de mondjuk Doran az jól játszik vele. Doran az egyetlen, aki Jax-szel 100%-os win-rétje van, főleg 2 meccs után. Mindenki más szinte csak lúzolt vele. 10 nem tudom hány meccs után. Skarner. Instant pick Skarner. Korábban talán több az elhivatottság, de ezt nem a játékosok miatt mondottam úgy általában. Na. Ott van a 10 win 6 lúzos Kai Szabotra. Masszuhoz. Yone is the clear S tier, and the question is, are the ones below it, like the Akali and the Yasuo and the Sylas, going to be enough to get you across the finish line? Okay, so we've got the Renekton band out by HLE, alongside Masu's Kalista, Inspired's Ivern, the Jax and Yone, those two powerful split pushers from game number 1, removed by FlyQuest, alongside the general ban of Aurora. Hát az be lett pikkelve. Szevasz, V-barát. Nézzük, Peanut nem a junglerét hozza, hanem kihozza Vipernek a Szaját. Akkor ott valószínűleg Szajarakkal lesz. Even just after these first 3 picks, if that is going to be the response, because FlyQuest are already showing Szajarakkal botlane lesz. Masu sometimes does go the full AP build, and you can kind of say, all right, you know, just kidding, we're going to play poke, but it is very tough to be able to dive in. Nem tudom, hogy most kipikkelik el a supportot, hanem akkor lehet, hogy arra kapnak egy bant. De nem most hozzák ki, akkor azt mondják, hogy akkor nem Szajarakanoznak. Hagyj banolják ki nyugodtan. Sylas-szel 3 meccs volt, eddig mind a 3 meccset megnyerték vele, tehát az eddig eléggé jól hangzik. Abból egy fékeré volt. Aztán egy másik az egy jungler volt. Hát mondjuk nem emlékszem. Na. Quad azt mondja Cassio. 3-szor van Cassio, mind a 3-szor Quad hozza. Yeah, and Cassio obviously a solid ultimate to steal there, but it's not like these are the best ultimates ever. Killer Instinct not that useful. Vi is kind of so-so. The Cassio ult is kind of so-so. There's not any of those S tiers for him to take away. So as long as FlyQuest aren't just randomly drafting, you know, Nara, Mumu, these kind of champions that are giving really powerful ults, I feel like Sylas can struggle in these situations. So Zeka definitely defaulting to comfort, but the question is, does this actually fit well in the context of the draft? Well, if we're talking about things that Hát egy support meg egy topban kell. Topra Vipóra bannoltak egyet. A túloldalt meg ugye supportot már bannoltak, most meg egy toposat fognak bannolni. Toposan Doranra, hát a Jaxet már bannolták, a Gnárt nem tudom, hogy akarják-e, vagy a Rumble, de nem, mert supportot bannolnak Alistar. Tehát akkor igazából marad a Rell, marad a Nautilus. Hát van Braum is, de nem hiszem, hogy Braumot hoznak. Valószínűleg blyyyt Rell-t fog hozni. Tehát a Leonáját kibannolták Busziónak, és akkor a Rell-t még nem adják oda blyyytnak, hanem azt ők elhozzák maguknak. És akkor Braum fog maradni blyyytra mégiscsak. Vagy Poppy, de nem tudom, hogy akarnak-e még egyet poppizni. I think Nautilus could really struggle in this draft. Yeah. Yeah, I'm not sure. I mean, they banned the Leona away themselves. I think it's Brahma or an Enchanter.
But we'll see where he wants to go. I mean, you can still go just towards engage champs and say, you know what, I'm just going to kind of like outplay the miasma. I'm not going to really have to worry about that. Poppy obviously was pretty effective last time. And there is, you know, Rel, Vi, and the ultimate, the killer instinct as well from Kaisa can all be interrupted. So definitely a lot of playmaking. Az jó látom, hogy igen, egy jó It's just a very long V ultira vagy a Rel ultira. Topra mit hoz Dorán? Hát Gnár meg a Rumble az Open, amikkel játszott itt a Worlds alkalmával. Amit amúgy a blyy pikkel egyet Dorannak. De lehet, hogy valami teljesen más karaktert fognak hozni, de nem. Gnár. Azt mondták, hogy jó is lesz, és hát ugye Vipónak se tudjuk a toposát. Játszott már Sionnal, Dariusszal, Renektonnal, az most ugye bannol van, Urgottal, az még bent van, meg Olaf ugyanúgy bannol van. Sion. Sion a barát. Na. Akkor. Úgyhogy megint Fly van a Red Side-on. Hát most a blyy pikkelt, és ők a Blue oldalt választották. Az előbb meg valószínűleg a FlyQuest választott, ők meg a Redet választották. De 60% win van a Blue Side-on a Worlds alkalmával. Ezért az a 20% differencia amúgy elég sok. Bam. Halló. Utolsó meccs következik, 6 óra van. Véget ér a buli egy ilyen 38 perc alatt. Egy kicsi elemzés, egy kicsi interjú. 7 órakor már ready leszek, egy picit hamarabb is. Abban még hát bele fog férni egy solo queue. És nyerni kell mindenféleképpen. I think TL or FlyQuest have done a very good job. Well, this was going to be my follow-up point in that I think FlyQuest have Let's go. gained an appreciation for how the series has been playing out. Let's go, FlyQuest. Elkezdtem már a solo queue-t el. Elkezdtem, és ilyen vegyes felvágott vagyok. Azt hiszem az első 3-at nyertem, aztán 3-at buktam. És valami ilyesmi szerintem a sztori. Nem is tudom, hogy miben vagyok, azt hiszem Plat 1 tetején vagyok, vagy valami ilyesmi. Milyen Tristana? Hát nem lehet észrevenni a változást rajta. Nem lesz se sokkal erősebb, se sokkal gyengébb. Ugyanaz. Ugyanaz. This is just absolute comfort for bLYYYPLAYS. He has not been playing a lot of this split in the LCS, but if you've been watching his stream, watching his champions queue, he's blyy nyert egyet, FlyQuest nyert egyet. Mi a BO3-ról beszélünk, az utolsó meccsünkhöz érkeztünk. Szokásos 2 TP van toposoknál, mideseknél, és boton ismét a Cleansy van. Imáron 2 Ignite ellen, nem heal hoznak, mint ugye a Braumnál. És pedig a lane swap. Goldie egyből ott van a FlyQuestnél megint. Emlékeztek, hogy az előző meccsben is ez volt, hogy a FlyQuest elvitte az első wardot. Ott meg volt nekik a gold lead, meg is tartották. Ó, 15 golddal vezetnek már, akkor ez sokkal jobb. Kemény. Na, erre kíváncsi leszek. So the thing that I'm really curious about here, and I'm sure something a lot of viewers are also wondering, HLE has been most már nem a Dix-P-t var, csak goldot. Yes. Wow. Ez az. Üssed. Szép. Na. Az a 70 damage az rajta van. Sionon. Ennyi volt? Hova be kell a Poppy, vagy mit szeretne? De már pingel, hogy abort, baj van. Oké. Mit csinál? Kap XP-t és ott átcsorog, de miért nem megy oda? Nem akarja lebuktatni, hogy ott van? Valószínűleg nem akart oda menni, de ki lett wardozva. De csak be kell, ahogy látom. Már az nem megy egyáltalán a izékre, a szitekre. FlyQuest vezet minden lénen, csak mondom nektek.
they're truly phenomenal team fighting. We only have to look back at their series 300 golddal mennek. just here at Worlds to think back to the Delight engage, right? And the way they navigate. Like you look to Viper and like they have so many talented individuals that really understand the limits and what they're supposed to do in a fight that they become terrifying that even at a deficit, they can find ways to outplay. But the reality is that at a certain point, comps just beat talent, and FlyQuest are consistently drafting in a way that allows them to have that advantage. And Azel is talking about how he has confidence in their late game Vipó kapja earlybe az áldást rendesen. Ultimately, it comes down to whether or not they can get through this laning phase and get to those late game fights. Elflasheltetik a Poppit? Bizony. Q-betű, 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 Q-betű. Nem volt még CD rajta. Nice try. Hoppá. Szép. Viper flash-ét kiszedte. Inspired is kiflasselt. Flash-es csere, yes. Which means he just has to guess where he's going to flash to, throws that flash out to try to redirect, can't quite get it. Masu definitely a bit more of an unforced error there. Thought he could be able to get back in range to get a Q off, but couldn't quite do it. Had Delight incredibly low, would have loved to grab that first blood, but at the end of the day, not able to do so. It is just trade of flashes though, so not the end of the world. Ez a blyy és elkezdett farmolgatni, visszahozták azt a 300-400 gold előnyt a farmokkal. blyy szépen befrizzelje a lént, Szotyi mindent le tud farmolni, a torony nem üti le őket fölöslegesen. They're riding that momentum off the victory of the previous game. And one advantage that we haven't really touched on yet, though, was Peanut being able to actually cross-map and steal away some of these camps. He started on his Wolves and then was able to cross-map, take away the blue and the Grom there from Inspired. So Inspired really had no job. He had nothing to do on the map, so that's why he looks for this early gank down towards bot lane to try to actually fund his Viper. So at the very least, he was able to trade flash for flash there, but you can see he is down quite a few camps. Skettle. Put behind by Peanut's pathing. 5. perc. Megérkezett a sárkányunk. Peanut really being a difference maker for HLE. Első sárkány megvan, de nem nagyon lett vele foglalkozva. Hoppá! Szépen megállította a Poppit. It's something that you got to keep in mind too. The ability for this champion to generate so much free stats with the health stacking can turn him into an absolutely unassailable wall if they can scale to that point that we're already talking about. Dorannak van flash-e, de van ugrása is, tehát itt probléma az gyorsan elkerülve. Szavas Pakó, köszi jogammák neked, vagy edzést, vagy bármi is lesz a programod. Interestingly, it was FlyQuest that kind of maintained the swap for the longest time. They've still got their bot lane on the top side, but now HLE, knowing that the grubs are spawning, have swapped their bot up towards top. You have to be careful playing against Desire this early on. Those feathers pack a serious punch. And so Void grabok. is going to respect that and instead prioritize the dragon. Nézzük, abból mi lesz. It looks like Inspired is heading towards the bot side of the map. And honestly, hát Inspired ez is Sarira megy amúgy. You're winning this game. You heavily outscale, I think, in the 5v5, and I don't think there's massive side lane threats unless Zeka or Doran gets super fed. So szokásos csere, 3-0. Void grab. Cserébe elvitték a Sarit. Exactly, that's what they're doing right here. They know that HLE is more interested in the grubs. They will concede that entire trio, but instead Inspired immediately ready to jump into the Drake pit, claim that first Drake, Hex Tech Drake, so it means there won't be that super valuable Hex Tech Soul, but Zeka now has to retreat away from Quadnak van még izéje. No ultimate expended for either champion, but Zeka does lose out on the HP trade. Zeka eléggé 40% HP-n, de hazamegy, tehát abban ott nem lesz semmi. Ez Viper 6-os lett ott topon. Nézzük, de nem hiszem, hogy akarnak ott dive-olni ketten. Kárner még messzi van, ő még csak 5-ös. Most már 6-os. Viszont így jó lehet. Jó lehet, hogy jön fentre, viszont a pink le fogja buktatni. Peanut were to look for any sort of a dive, Inspired is close enough to respond, so I don't think HLE will go for anything. Again, Peanut just taking this slight advantage
is going to be ahead from that early game. Obviously gets more experience as well from the grubs, and is pretty happy with how things are going. But blyyyy 250 nagy stack Vipón. If Doran is not ahead on the Gnar, it is very hard to pressure Sion. You know, you get enough levels, you get enough armor, and all of a sudden you just kind of become this brick wall that is so frustrating to deal with. Már csak egyedül a FlyQuestből, összes több élén már átvette a vezetést. Szépen lassan növelik az előnyüket a honvalájposok. Volt már olyan meccs, ahol a 8. percben 8 kill volt, vagy 8 kill volt és 4-4 volt az állás. Most 8. percnél vagyunk ismét, de 0-0. Peanut érkezik fentről, nagyon szép viszont. Hoppá! Hiába flash-sel el, az megvan, és odaadják Vipernek ugye a First Bloodot, plusz 400 gold a zsebben. Szép. Jó volt. Ez kellett. Nagyon jó a Peanut. Beérkezett oldalról, nem volt ott ugye vardjuk, és még hiába flash-selt el, akkor még az ulti még elcsípte. Ez jó volt nagyon. You know, was really the big hope for HLE in that last one, where FlyQuest could get to a lot of the other carries and burst them down, but they couldn't really get to Viper, and he was doing such a good job in these skirmishes, in these fights, and again now on the Xayah, set up for success here. Getting that early kill creates Viper az előző meccsben 41% damot ő tolta ki egymaga. Az not bad. Ezek elnyomta az ultiát a lényre. And the thing about Ezreal is you can be self-sufficient, which is where I think Viper really thrives. But on top of that, Desire is the same, right? You're not afraid of this dive. If the vibe comes onto you, damolgatások pörögnek. And so, yeah, I itt van V-ult, de itt nem akartak dive-olni. El is megy innen. Vagy visszajön az élénre. Az akár ott jó lehet. Csak nem fognak jönni. Ha jönnek, akkor csak nagyon később. Yeah, we'll see how long they want to wait for this. You can see Peanut again heading out towards top. He's just trying to be very efficient with his time. And they do cancel recall one more time. Még egyszer leállították. Nagyon sok időt ott elszotyiznak. Na. Oké. Ez jó. Sion ulti le lesz szakítva. Bemennek érte, viszont elrontotta az ultiját. A Skarner, viszont botol is megérkezünk. Azt a leborult szivar végét. Viper 2v3-ba. 2v3-ba lehozzák a botot. Atyavilág. Hát srácok, 1500 goldiv boton, 2500 goldiv a tímek között. Az elég kemény, maradjunk annyiba. 4-1 állás, és 11. percről beszélünk. 6-0 lesz a Void Grabok állása. Na ez most nem lesz olyan egyszerű a FlyQuestnek, maradjunk annyiba. 3 perc szírnél az előző meccsel összejött ugye a Nunu pickkel. Hát most nem tudom, mit tudnának nagyot pirítani sajnos. Arra kívül vagyok. Hogy a fenébe jött ez össze nekik? Igen. Instant kiflashet. A legrosszabb pillanatban ment be. Szép volt nagyon. It just doesn't really matter. Delight and Viper couldn't have played that better, right? You're in a 2v3, you come out on top, the knock up into the 3-man blade caller is just ideal for Hanwha Life. Now up almost 500 stack közelébe van már Vipó, 474-nél tart. Mindjárt ránézünk a HP-jára, hogy mennyi HP-je van, még nagyon durva, itt már nincsen kirakva, de valószínűleg ha hazamegy, akkor már lesz valami. Ennek is megvan a Trinity Force. Finished yet. We're not 14 minutes in, but HLE can just continue to play around the strength of their bottom lane right now, move them around the map. I say that typically you'd expect them to be pushing bot so they could secure the Drake, but azt mondják, hogy a második sorét nem adjuk át, azt gyorsan lepörköljük, 6-0 a Void Grabok állása, 1-1 viszont a Sari állás. Ezt nagyon gyorsan elvitték.
know, this early or even earlier last They've been down every game. And, you know, so it's a less significant disadvantage than they were in last game. I still feel like their spot is okay. But obviously, if HLE can get that big fight to really kind of throw it over the line. Hát 3000 gold. Az baj, 3000 gold az elég sok. 3000 gold különbség percet, itt ugye 13. perc, azért az rengeteg. 1600 gold. Ez azért jó sok az. Topon. Hopp, megpróbálták még egyszer ugyanaz, de most nem jött össze, Vipó gyorsabb volt. Hoppá! El lett kapva, de sokra nem lesz elég ez. Ez még nem rossz. Hát Vipó kapja a damot, de... Jaj. Meg lesz? Meg lesz, igen. Pinát tankolja, Viper meg megöli. Most Vipó megöli? Jaj, nem éri utol. Közben vártok, mert itt meg közben Zekát is levadázták. Itt sok helyen volt akció. 5-2 az állás, ugye Zekát levadázták, meg fent Vipót. 1-1-es csere. 7 plate az egy plate ellen, igen, ott azért az 6 plate az 625 gold, azért az nem rossz. A 14. percnél ugye lejön a Herald szépen, Heraldot el is viszik. Konkrétan annyira free-be farmol a Hanwha Life objektíveket, 2000 különbség van. Egyik lane se vezet, mondhatni, ez a 112 gold, de semmi. Ez kemény lesz. Hanwha Life azt mondja, az utcsó meccsre nem enyhülnek, jobban felszívták magukat. Kemény lesz. 15 szek a Skarner ulti. Úgy lesz ulti, valószínűleg megindul. Topon, ott ugyanúgy lesz majd Sion ulti. Especially with all the mana he's now been able to stockpile, it makes it that much harder for Zeka to play in the side lane. But you are right in that the big scary point is Viper. Yeah. But the good news is that if you take out Viper, the scary point disappears. Hát ja, de Viper nem lesz olyan nagyon könnyű kiszedni. Mondjuk a V-ulti is oda tud menni. Nem is lehetetlen a sztori, attól függ Viper, hogy tud helyezkedni, meg a Poppy be tudja védeni, de hát hogy valószínűleg full mellette lesz, és megpróbálja majd bevédeni teljesen. And while no, they don't have an Amumu. No, they don't have the Nunu. I'm noticing a trend. It is going to be harder this time round because Viper's on a champion that is about that self-sufficiency. It welcomes the dive. Hát 1.40 még a Sari, az még egy picit odébb van, de már kezdi körbe vardozgatni. Ebbe 11-es lett Viper, Masszú 10-es. Szintekben jobban állnak a Hanwha Life-osok azért. Gold az már 4000. Just kind of zoning Viper out, you know, giving his life and having the team win on the other side. So I think that's going to be what they're looking for. Ott volt a Herald, az fejelt egyet boton. Átviszi midre. It really stalled out in those other games. You know, last game it was about a 3k gold lead around 10 minutes, which was massive, but it really stalled from there. And now this is nearly a 5000 gold lead here. Az elég jól berobbant, oda szépen átvitte. Dupla fejelés. 5000 gold. We have seen the Herald crash into the wall, not quite get the value you were hoping for with that lane-to-lane drift. This time around, Zeka's got his driver's license. He's making sure that Herald hits exactly on the mark. But it is the biggest gold lead we've seen in this early, slowly transitioning into 2100 gold itt van, igen. Ja, közben várjátok, a kamerát nem raktam lent, nem szóltatok. Unlucky. Nézzük, Sionnak majdnem 700-as stackje van már. Még a Gnar vezet ott is 600-zal. Most nagyon lassan játszanak, ugye 14 percet még csak 7 kill volt. Farmolnak, hátra mennek, farmolnak. 18-ak a Sari. Nézzük meg, akarják-e fightolni ezt a sárkányt, vagy sem. Yeah, I think Doran was very big in game 1 on the Jax as well. You know,
I think Peanut for sure to me is by far the standout player for HLE thus far this series. His early game has been so strong. He's been pathing well, and we're going to see another tower die here. Mindes tier 2 vagy tier 1 megvan gond nélkül. Ismét egy kis money mennek nekik oda. Most tényleg mindegyik lane nagyon durván vezet. Jó, hát minden vannak kicsi egál, a többi lane az már azért elég kemény. 2-1-es Arik állása. Yeah, the name of the game for FlyQuest is stall, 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 because HLE is so far in control of Ezek a freebe tolja botot. Addig ők többébe vitték a topos tier 1-et. Második csarit is végül elvitték, nem hagyják ott sokáig. Vipó. Neki kéne egyet ultiznia, ki is flash-elt és kiultizott. Így menekült most el. Azt mondta biztosra, hogy nem akar még egyszer meghalni, a 0-2 az elég neki. Majd inkább teamfightba akar elvérezni. And Marsu now being sent bot lane. HLE. Ultimately, it's just a map game once again for HLE. They're not really trying to overforce any fights. They're just leveraging the pressure that they have to kind of split FlyQuest apart and slowly but surely kind of dissect them of their resources, suffocate them of jungle farm, deny them any vision. Mi lesz ebből a meccsből? 20 percnél elkezdődik, hogy a baron körüli tánc. A FlyQuestnek azért majd valamit szépen el kell kezdenie, mert nem lesz fight, akkor az para. Ha meg lesz fight és lúzolnak, amúgy az is para. Hát nem tudom, hogy meddig akar farmolni. Is now fully completed, so the stacking towards the Seraphs is going to be that much further accelerated for quad. Still only one item on Inspired, not feeling super strong on that Vi. As soon as he presses R, it's pretty much a guaranteed one-way ticket. 2 items completed now on Masu with the Kaisa, though. Really wants to hit 3 to feel like he's got some good firepower. Yeah, absolutely. 25 szek a baron. Always this difficult situation when you are a 2-threat comp like FlyQuest have. Is that HLE can just full send it on the one strong member potentially, and if you don't have that secondary carry to really kind of punish, that can be very problematic, and that's a situation that 20 percnél 7 kill, ami nem olyan sok. Szépen chillbe nyomják. Bam! Csak a kékeknek van rajta varjuk, semmit nem tudnak erről a FlyQuest-esek. This is really on the precipice for FlyQuest. If they can hold on, win a team fight, you know, they can pull it back, but one good team fight from HLE and this game is probably going to get out of reach. Ez így van. Ez így van. Ha baronnál vagy valahol máshol fightolnák egyet, és az jól sül el, Hanva Life-nak, akkor onnantól kezdve már majdnem végig szaladnak. I genuinely think that FlyQuest have just been outplaying HLE when it comes to the Baron setup. Perhaps you could question the one of like doing a Baron in the face of a Nunu. A Winstat az ott eléggé oda kedvez nekik. A gold is oda van, 5000 gold diff. Neked a damage-es Kajszánál azért jobban dukál, mint a többi játékosnál. For HLE. Let's talk about Viper, plus over 2,000 gold, Essence Reaver, plus Navori Quick Blades, both already completed. You can see also building towards the complete evolution of the Last Whisper as well. He's almost on 3-item power spike. This Xayah is an absolute monster. You can see bLYYYPLAYS trying to answer that as the light will be forced to flash there. Flash-et mondjuk kiszedték a Poppynak, az jó volt. Még mindig 5v5 van. De biztos nem kezdik el a baront. bLYYYPLAYS obviously just going to be fully stacking armor. I really see his job as basically walking at Viper and trying to make Viper hit only you while your team plays a 4v4. And we'll see if he's going to be able to actually get into a good position to really try to accomplish that. Az full armor stack-kel, hogy aztán ultival a Viper arcára robbanjon, neki nem Silas ellen kell harcolnia. The argument that you're proposing, right, is into a Cassio, front to back is great, right? She's just going to melt any front line that comes into her. And so when you have Rel plus Sion, you don't have to... This is what az a Warden mellett sem clear-elve egyből. Especially in someone like a Xayah. Instead, you save those ultimates for later on into the fight, where maybe you can catch a straggler who's off guard, maybe you can burn a flash and then use that on that target. There are options the FlyQuest have to approach the fight. And that's always the risk when you play a 4 melee comp, is that you just naturally stack up, right? As you're trying to target someone, and then that can mean form in, you know, Cassio ult or a Rel combo. And in some of these situations, it'll be interesting to see how Inspired plays it, but like, I don't know how successful it's going to be. Elkezdték a baront. We have HLE on Baron. Wardjuk nincsen a FlyQuest-eseknek rajta. Aha.
Ez volt boton Sambuli. És csak Skarnerről 5000 HP-nál ott hagyták. Sper nagyon lovas, de ott belehal Kajsz a 2-től. Azzal tovább növeli majd a Gold előnyét, viszont sajnos ő is belehalt a teamfightba. Többet nem fog tudni elvinni. Bassziut azt lavadásszák, az nem is kérdés. Nárulti mellé, Nárulti, vagy Garnkul mellé. Bam, az már jó. Szép. Doran talált, és akkor most van az, hogy 4-2 a csere. 15 szekig halott a junglerük, így van egy free baronjuk. Poppit megvárták, szerintem Viktort is megvárják. 2-1, most mehet a baron. Yes, megvárták Vipert is, hogy ő is kapjon baron buffot. 3 percig van a baron buff, ugye? Some slight mispositions, some slight misplays there from FlyQuest, I do think made that fight a lot harder for themselves. Inspired gave blyy a way to E out. blyy had no flash from the earlier play. Watch as Inspired gets behind him. It gives blyy a way to actually get out of the fight. Had he not done that, it could have been a very different look. Then Quad flashes in. They all try to go for this play here. They do get Viper, but Quad is CC'd 100-0, but the stolen kicsit lassan érkeztek ide, de legalább egyszerre. Sőt, hogy Gnár az már egyből a nagy formában volt tudott menni. Az ultia sajnos nem passzolt oda be, de nagyon nem is kellett hozzá, mert így is bőven meg tudta tenni, az meg Peanut belerobbant vele a falra. When Quad flashes in with the W and he connects it onto both Viper and blyy, you're like, oh nice, now they can't do anything, but that's the beauty of the Xayah ulti. You can just throw that up and you're completely safe in that situation while making that dive so much harder. Hát baronnal nagyon tudják pusolni ezt a botlane-t. Ajjaj, ez konkrétan 25. perc és már tier 3-at viszik, most nem tudom, hogy ebből akarnak-e finishelni, mert azért Doran viszi a izé a mides tier 2-t. Topról hazaérkezett a Cassio, megvásárolta már a harmadik itemét, viszont ennyi volt, ők inkább hazamennek. 3300-as gold leadjük van a baronnal. 2000 golddal vezet az erdő, 2100-zal a botlane, bocsánat, az AD carry, és az a durva, hogy majdnem 2000 gold a supportok közöttnél is, ugyanúgy 2500 topon is, tehát nagyon-nagyon durva. 9000 gold diff van, hát az rengeteg, az nagyon sok, az túl sok. A FlyQuest ebből nem tudom, hogy tud visszajönni, elég nehéz dolguk van, az 100%. Majdnem. Aha, Zeka próbál menekülni. V-nek kiszedte az ultiát, viszont cserébe megérkezett mindenkire. Na, ha ilyeneket csinál FlyQuest, akkor azzal vissza tud jönni. De nézzük, hogy mi történik ott topon. Van egy flash-e Vipónak. Nem kell flashelni. Azt mondja, jó. Mi ezt intézzék. Gnár ulti kijön. Lefele, nem felfele flash-elt. Feldobott pár ember, de az semmit nem ért, mert Turet gyorsan elfogyott. Itt viszont Delight-nek a Poppyját vadásszák le, az Ignite kijött a Poppytól, közben elvitte el. Jó az ulti. Úristen, Peanut mindenkit is elkapott, Vipernek nincs ellenfele. Itt vagyunk ismét, 5000 gold diff. 4-2-es csere. Viper tud tolni, 7-1-be van. Brutál sok dam. Hanwha Life, a koreai régió első helyezettje, megnyeri a meccset. Jaj, de gyönyörű szép volt az is. Jaj, de gyönyörű szép volt ez is. Hanwha Life 2-1-re megnyeri ezt a BO3-as szériát. FlyQuest 2-2-be kerül. Ők még nem estek ki, de még nem is jutnak tovább. Jó, nem finishelik még most.
Nem, denialni akarja magát. Ó, de rá még megkapta. De úgy ki tudott volna jönni? Ja, nem tudott volna kérni, bocsánat, mert a Sion az mögé tépézett már. Hát, checkmate. Konkrétan az 20 percben alig történt valami, most végre van akció. Most végre van akció, van mit nézni. Amikor nem történik semmi, akkor úgy nehéz beszélni a meccsről, akkor a kaszterek sem mondanak semmit, semmi se történik, csak elszotyizgatnak. Végre ezek kellenek, amikor itt akció van, akkor lehet darálni, lehet nézni valamit. Még rendes teamfightok se voltak. Ezek a jók, amikor Baronnal megindulnak 5v5, épp hogy csak egy HP-val el tudnak menni, ilyen 3-as ultik vannak, de jól nézett ez ki, atyavilág. Hát az elég jó Peanut ulti volt, hát igen, ez de FlyQuest-eseknek annyira nem jó. Unlucky. Igen, ez egy gyönyörű ulti volt ott. Skarner baráttól 1-11-ben van. 3005, 2100, 900, 3004, 1400 gold diff, 11.000 gold lead. Ez ennyi. FlyQuest. Hát. Ez tényleg konkrétan már utolsó teamfight. Topon megy a Hanwha az összes nagy minionja. Nem tudnak oda menni, nem tudják azt ledefelni, mert ha valaki oda kimegy, akkor 4v5-en lesznek. Teleport, nincs, hogy visszajöjjenek, ott van a negyedik, egy szól sárkány. Ebből mi lesz vajon? Ebből mi lesz vajon? Semmi, átadják nekik, elviszik a szólt, hashtag szól, lejön a baron, elviszik a baront, boton és miden finishelnek és véget ért a dal. Ez nem látom az esélyt, hogy ez hogy a fenébe tudná visszahozni a FlyQuest. 11.000 gold különbség. Semmi damjuk nincsen. Kajszának van egyedül, de hát... Ja. Ez azért elég kemény differencia. Hát, bardjuk sincsen, kimenni se tudnak, az a baron az free. Ez ennyi volt, a baron az véget ért, és hát ott kint ha meghalnak, akkor véget ér a game. Tehát nekik ott nem nagyon szabadna itt meghalni, de hát ez ennyi volt, mert itt a Realnek vége. A Flash mondjuk pont kijött, ott meg pont túl tudna élni. De amúgy fájtolnak, de konkrétan 3 különböző helyen. Vipu az, aki próbálna tankolni a dolgokat, ott úristen! A Wombó, Kombó beérkezik, Zeka, Viper hátulról, Szanaszét tud mindenkit lőni, Doran is hátulról mindenkit üt, sebez, senki se tud ránézni a Gnára. Ennyi volt, el tudták vinni Poppit, és végét is ért a dal. 5-1-es csere, a FlyQuest sajnos elveszítette ezt a BO3-at, 2-2-be lesznek. Nekik még lesz egy fordulójuk, viszont a Hanwha 3-1-jel továbbítottak, és így ők a 4. továbbjutónk. Következő fordulóban, ahol a top 8 csapat vesz részt, és hát brutál jó kis meccs volt. Na, az elején tényleg egy picit lassú volt, tényleg be is álmosodtam, hát annyira nem történt semmi, nagyon lassan játszottak. Nem akartak hibázni, senki sem mert kockáztatni, de... Desk, mit gondoltok róla? HLE in that last one, they said game 3, yeah, we're gonna wake up. Na, hát ők is most ébrednek fel, ja. Mindenki most ébred fel. Hanwha is, ők is, mindenki. Gyors pakolnak is, aztán már itt sincsenek. Jó. Közben, srácok, egy kis info, még itt megvárjuk az interjút, még abba talán itt belenézünk.
de mondjuk el is indíthatjuk a LOL-t, belefér még egy solo queue. Azért akarom megnézni, hogy itt van ez, itt is visszamegyünk a kezdőlapra, akkor itt láthatjuk azt a versenyprogramot, hogy a holnapi napon hogy fog kinézni a menet. Szerintem ez az a meccs, amit a lehető legjobban vár. Hát nem is azt mondom, hogy mindenki, de az európaiak biztosan. Holnap 2 órától a G2 fog játszani a T1-nal. Ez egy nagyon kemény BU3-as meccs lesz, utána meg a blyy Gaming fog a PSG-vel játszani. Ez egy nagyon jó kérdés, hogy erre a meccsre tudok-e lenni, mert ott már lehet, hogy lesz egy kis programom. Viszont a 100%, hogy a 2 órás meccsre vagyok, ott kora délutánom az még szabad, a késő délutánom már annyira nem, tehát lehet ez a meccs, ez ki lesz maradva, vagy nagyon max az első meccsét fogjuk megnézni, attól függ, hogy 2-0-ra tud nyerni a G2 vagy nem. Nagyjából ilyen 5 ígérek rá, tehát mondom, nagyon max egy meccset tudunk ebben megnézni, hogy 2-0-ázzák egymást a csapatok. Nagyon izgalmas lesz, majd belenézünk. Elindítjuk itt a meccset, nyomjuk tovább a szokásos szóló duónkat, és igen, 18-33 van, az még teljesen jó. Ezt ide, azt oda, ezt ide, ezt leváltjuk, és akkor átjött ide a kép. I'm just gonna say they look like the scariest Western team at this point in Swiss. So far. Ez micsoda ez a hang? Aki írt üzenetet? This is the number 1 seed, right? They took a game off HLE with a super sick combo, but in the end, it wasn't enough, and it's HLE that goes on. And Erre hol van? Post-game interjú, ezt akartuk meghallgatni, meg megvárni. Viper, thank you so much for joining me. Ji-san, thank you so much for being with us as well. First question I have for you, not really a question actually. Any comments on Nunu? Mi a véleményed a Nunuról? 누누 픽에 대한 반응이 어땠나요? Mit szól Nunuhoz? 완전 아무무까지는 생각을 했는데 누누는 예상 밖이었고 좀 좋았던 것 같아요, 챔피언. I definitely had a Mumu on my list, but definitely not Nunu. All right. I think it's a very good champion. It was very strong. How did you guys react when inspired to pick the champion? 픽 당시 선수분들 반응은 어땠나요? 좀 안 보던 픽이라서 그런 좀 Mit szól a Nunuhoz? 뭔가 어떻게 해야 될지를 일단 생각을 했는데 뚜렷하게 잘 파괴한 것 같지는 않네요. So because we don't get to see that champion pretty much at all, like we were trying to come up with like how we're gonna deal with it, what are we gonna do, but we were not able to find the right solution. Nem találtak meg a jó megoldást. The prep that FlyQuest did against you and your preparation, is there anything that surprised you outside of the champions? 챔피언 픽 말고도 이제 하나생명도 준비해온 그런 부분이 있을 거고 상대 팀도 준비해온 부분이 있었을 텐데 조금 많이 당황스러웠다든지 새로웠던 부분도 있을까요? 사실 챔피언 이런 것보다도 좀 오늘 상대했을 때 milyen jó World 24-es. 플레이에 자신감이 hát nagyon jók ezek a 그런 게 되게 full orgos izék, jackik. I mean, definitely I could feel their confidence from their play. Like I could feel the aura, so I was having a lot of respect to them. Incredible aura on the side of FlyQuest, of course. Focusing a bit more on you, Viper. You've played amazing this series, this year. I feel like when people talk about you, they talked about the textbook of AD carries, an example for all the AD carries. How does that make you feel that people look up to you so much? Felnéznek rá az emberek, mert annyira jó. AD carry. Öreg Viper. Nagyon nyomtam amúgy a Szotyi. Működik a sztori. 우선 첫 번째로 오늘 그렇게 잘했다고는 생각을 안 하고요. 오늘 실수도 많았고 좀 보완해야 될 게 많다고 생각하고 좋게 생각해 주시는 건 감사하지만 지금 당장은 최고라고 말할 수 없을 것 같아서 다음 경기에 제대로 보여드리겠습니다. Firstly, I don't think I performed well today. There were a lot of mistakes, and I'm very grateful for the compliments. But right now, I don't think I can claim myself as the world's best. Yes, the next match, I'm gonna show the real deal. Looking forward to the quarterfinals. In that sense, last question for you. Utcsó kérdés. You will be playing in Paris. You will be playing in quarterfinals. Do you have a message for all the Western fans cheering for Hanwha Life and looking forward to seeing you?
마지막으로 이제 해외에 진출하셨고요. 파리 무대에서 경기를 치르실 예정입니다. 많은 서양 팬분들도 하나생명의 선전을 기원하고 있는데요. 팬분들께 한마디 부탁드립니다. 이렇게 멀리서도 가까이 있죠 지금은. 네. 응원해 주셔서 너무 감사하고 꼭 4강에 가는 모습을 파리에서 보여드리겠습니다. Thank you so much for supporting us from far away. I mean, right now they're very close, but from far, far away. And I will make sure to display that we are able to make it to the semis as well in Paris. Fantastic. Looking forward to seeing you there. Ott Ali Párizsba. Thank you so much, Viper, Honva for the Life interview as well. Esports. Looking forward to seeing you in Paris. And that's all for us here. Honva Life advances to quarterfinals. Yeah. They sure do. Those spots in Most ő quarterfinals, they're going fast. You need to grab one. They're running out. Viper is also our Oppo player of the series, which I think we were discussing between Peanut and Lehet, hogy Viper, még which makes a MVP-t lot is of kap a sense. Viper, I do ahogy think nyomta szerintem. kind of his ability to maybe even single-handedly in some skirmishes Reckless make you advice. so afraid of what he could be doing, even in the game that they lost. And then the Zaya pick, which was also executed to perfection. I think you make a good Na argument. ez! Ezt akartuk megnézni. Oh, te világ. De jó volt. De jó volt. Itt volt a kvadra kijje. De gyönyörű volt az. Their series against Gen G in finals for LCK Summer. Szép. But yeah, like I love hearing interviews with Viper, and he's like, well, I don't really think I made a lot that well today. I made a lot of mistakes. I'd love to like sit down and see him break down a game of his. He's someone who's really, really smart, and I've enjoyed talking to him in interviews previously, so it's always fun to like hear his opinion because he also understands the game really I think he just has impossible standards. Like, yeah. He made 99 Ez jó volt. Hát véget is álltok akkor a mai napi Words. Mondom, még van egy kis időnk, tehát most még egy kicsit... Kicsit nyomatunk egy kis solo queue-t. Aztán... Very LCK mindset aspire to be like Viper for sure. So, are you able to kind of break apart? We have the entire series, right? But things we've seen from HLE in games 1 and 2, you know, aside from the last game where they definitely... The understanding is that when they get into those best of 5, they are now only going to do what they did in game 3 probably, in terms of like, okay, we're really hunker down on the picks, you know, we're going to be very tight in the moves that we make, and make sure that we don't overstep as much. Is that what we can expect now, or do you think... Well, hey, újra lett rakva az egész gép, és nem működik semmi. I actually think that they didn't play badly in games 1 and 2. I think they played mostly the same in all 3 games, and they're a very high-level team. I just think the team compositions that they were up against in game 1 and 2, they had... I wish you had your book here. Oh, yeah, no, if there's this book of League of Legends, right? HLE is incredibly good in early game. Peanut's one of the best pathers in the world, and they have some of the best laners in the world. And they know how to achieve victory against like the first 100 pages of team comps, but they haven't gotten to like chapter 327 where Nunu is, and like where the rest of the weird FlyQuest stuff is. So like I think if they were to run into this exact same team in these exact same drafts again, they'd be better in round 2 for sure. And I still think they're actually an incredibly good team because they generated leads consistently in all 3 of them. And comfortably. To your point, I think going forward, this will make them a lot lot more cognizant of team compositions that do counter what they like to do, right? Because I know Vedi brought it up in cast where he's like... Akkor itt ezeket bezárjuk, amik itt nem kellenek. Mindent is itt bezárunk. Ezt is, words, minden bezár. Ami nekem kell, az pedig nem más, mint... ezt is bezárjuk még. Ez se kell. Oké. Mindjárt itt megy a következő, vagy mindjárt látom a képet. Bedobott botra. Igen. Aztán szuper. Csak egy topon akarom, vagy topon, a felső monitoromon akarom átállítani a dolgokat, csak valamiért ezt a programot újra kell indítani, hogy működjön. Mi ez? Két lint akarok bannolni. Na, most át tudunk menni oda. Jó, ez egy nagyon jó BO3-as széria volt. Az első is izgalmas volt, de ez a második is kemény volt. És akkor League of Legends az marad. Stream címét kell átírni. Még hozzá. Igen. Copy egyszer ez ide, egyszer az oda.
Egyszer ez ide. Ezt is megnyitjuk. Ezt is ide. Oké, azokat is ott végigkattingattuk. Nagyon jó. Itt valami van még, ami vár ránk. Ez az. Ez is megvan. Mi van még itt? Oké, pikkelünk. Aztán átjapoztak egy zsárban, mindjárt visszaváltom a képet nektek. Csak a stream címét eltérjük arra, hogy rövid solo queue, majd 21:30-tól 21:30-tól MSB meccs. Úgy. Oké, meg is vagyunk. A parancsokat is beleírtuk, ezt befrissítjük, azt bezárjuk, ezt visszarakjuk ide, ezt átrakjuk ide, ezt ide rakjuk, azt meg oda visszaváltjuk, és akkor igazából kitalálom, hogy meddig érünk majd rá. Ezt itt szerintem bezáratjuk, ez már nekem nem kell, és akkor hát is rakhatjuk képet ide, mert itt lesz majd a sztori. Jó. Akkor kérlek szépen titeket. Lulu van velem, az nagyon jó, az edzek. Oké, az szuper. Na, ez jó, kiugrok gyors mosdóba, és egyszer is ők. Miért van az, hogy ilyen lassan tölt be amúgy a meccs? Most én fagytam ki, nem? Jarvan, Jungle, Zoe, Exhausta, Supportol, vagy most várjál, milyen fene történik itt? Lux, Zoe, Botlane, ezt most jól látom? Hogy a világ, ez kemény. Jó, akkor ezeket így bezárjuk, ezt visszaiszunk egy kortyot, aztán let's go, hadd szóljon. Akkor ezt átváltjuk ide, ezt átváltjuk ide. Kaják nem tölt? Szerintem valaki kifagyott amúgy. Valaki kifagyott amúgy.
Nagyjából 21-ig, lol. Hát, nem. Az sok, addig biztos, hogy nem. 20, hát 19:40-kor indítom el az utolsót, aztán 20-20-tól már biztos, hogy nem akarok itt lenni, mert nem fogok végezni a dolgaimmal, tehát 19:40 az utolsó meccs, és remélem az egy gyors win lesz. Tehát mondjuk addig egy pár meccs mondjuk belefér, hát az egyet most nyerek, az 19-10, meg még egyet nyerek. Hát lehet, hogy csak 2 lesz, attól függ, hogyha most így gyors, akkor lehet 3 is. Hát mondjuk, hogyha loading screen-en vagyunk egy 10 percet, akkor nem tudom, hogy mi lesz. Tehát ja, másfél millió pont. Very nice, mindjárt 120-asak vagyunk vele. Adom. De hogy ez a botlane itt, nekik mi ez a botlane? Lux és Zoe bot. Láttatok már ilyet? Lux meg Zoe-t. Ami valószínűleg működni fog nekik. Sok AP dammal. Kíváncsi leszek rá, hogy mi lesz ez. Jó, let's invade them. Futi. Futi. Hát, annyira nem akarnak jönni invade-en, olyan látom. Hát a remake is tudok jönni, újraindítom minden délután uninstallált a dolgokat, mert kétszer kivett egy rangbe. Hát az a baj, hogy ahogy látom, nem nagyon oldódott meg a sztori. Újra raktad a gépet, és csak első játékindításra ilyen problémáid vannak, az amúgy hát elég szomorúan hangzik, és hát nem tudom, hogy miért. De ja, hát jó, mit csináltak? Nem akarok elflashelni. Okosan, gyors haza tudok menni. Topon elkapták a Dariuszt, ez nagyon jó, az mi kiafkolt, hogy mi. Please help! Please help! Cooper has muted themselves. Cooper lemutolt mindenkit. Mizu? Megetted mindent? Nem, elraktam a hűtőbe. Ez ott van a hűtőbe, bal hátul. Jajjaj, de fogunk mi érni? Tisztán szaladjál nekem. Necces. Így mondjuk lehet, hogy jó. Egy XP-t lekéstem. XP-t lekéstünk. Na, te azt nem akarod lelütni? Lulu barát. Minek van rajtad ez a fránya relik, ha nem használod? Örülök, hogy te 2-es lettél, nem lettem 2-es. Na most 2-es vagyok, most már alakulhat a buli. Akkor már megvárhatjuk a 3-at is, ha ennyit várunk. Okés. A jungle csár van. Azt nézni kéne majd a minimapon, hogy merre akar jönni, vagy merre van. Amúgy megkérdezem, hogy miért van healem. Megkérdezem, hogy miért van healem. És miért nem barrierem van. Miért van healem? Nem akartam menni, hogy healem van, azért nem nyomtam el időbe, de miért van healem? Soha nem volt heal beállítva nekem. Mi alapján lett most heal beállítva? Ezt nem értem. Talán turpisság van.
valami turpisság van a levegőben, hogy őszinte legyek. Nem akar lejönni a izé. Hoksa, almás gazda. Vicces, hogy pont most javult meg. És azt kell majd flashelni. Annak ki. Nem tudom, hogy hát nem flashlek, akkor mi történik. BP. Good job, guys. Meg ott back barátom, mert ott annyira jó volt, kint maradsz, és külön megyünk haza. Tristan kapott valami buffot? Hát nem buffot kapott, csak picit megváltoztatták a dolgait. Például most már W sebez AD-ból is, meg az E betűje is picit másképp működik, azt a passzívja is másképp van, tehát van, amit nerfeltek, van, amit buffoltak, ilyen vegyes felvágott a sztori. De ja. Kettő topon. Viszi azt a sarit, annak örülök, de nem tudok most neki segíteni, vagy lehet, hogy tudnék, csak nem akarok. A legösszes farm itt van nálam. És se lux. Jó. Csárban nem nagyon tudjuk, hogy merre van. Hát ez a heal, ez nagyon indokolatlan, hogy healem van amúgy. Ezt nem is értem, hogy lett healem. Zsárban minden van. Oké. Hát... ebből nem lesz plate sajna. Ezt a véget itt berobbantom. Lenne attack speedem. Itt se vagyok. Itt se vagyunk. Kérdés, hogy jönnek-e tovább.
voltunk ott vardozva elég szépen. Visszanyalt a fagyi végül. Jön tovább. Tex kille, jó lesz ez? Hát 0-0-0. Jelenleg sokat nem tesz hozzá a játékhoz. De majd. Idővel látva. Összeszedi magát, meg genkelget valami jókat. Picit le vagyok, ott marad a bottom farm ügyileg, de majd mert killem van. A felpénál, be kell a vardomon. SS2. Nem jó. 2-es Darius. First Bloododnak elvitték. Uff, 1v2-be le kell őket. Ajjaj. Az mondjuk problematikás már. Láttam. AK-nak. Jó, mostanság az algoritmus Grandmasterből D2. Akkor tényleg jó neki. Nem csak az algoritmus, hanem minden más is. Hát előbb az ultiát kinyomta, akkor az ott lesz so good nekünk. Nézzük, itt van ez és Szotyi. Sviddelt ezt. Ez Isten itt neki amúgy. Egy kiflashet. Balnak akartam lökni. Történik itt. Ezek a szörnyen rossz sajnos. Azt kell, hogy mondjam. Mindent misszel. Meghal. Túléli? Túléli, azt igen. Sorit elvitték, oké. Nem baj. Valami lesz ebből, gondolom, remélem. Jó karakterek. Elálltott, aztán meg nullába lerak. Atya világ, mi az a kombó amúgy. Full HP-ra a világ végére. Oh, igen.
Ezek nem akar lejönni amúgy. An ally has been slain. Nem tudom megölni sajnos. Jaj. Közelünknek ezeket egyhitelni kellene, nem? Your turret has been destroyed. Cooper, hú, ez az ember. Most lesz a zsárva, nem fogok itt tovább menni. Tudom, akkor chat.hu-znak játék közben. Na jobban nem utána semmit, akkor elkezdenek csetelgetni. Semmin, a semmiért. Ez jó. Hogy tudja a Zek ennyire mellé nyomni összes spelljét amúgy? Vagy ez meg egy hitel. Világ végéről a Lux meg egy hitel. Mi a fene fogott engem így ide, hogy egy évig oda ragadtam amúgy? Beszlípeltetett a spanom. 3-0-3. Most 2 killt kaptam, az nem rossz. Ajjajjajjajjaj. Ebben most mi lesz? Ez most hova megy? Jó, 3 azért csak megöli. Nem rajtuk múlott. Nem rajtuk múlott. Double kill. An ally has been slain.
Ezt csak elintézi, nem? Nem tudom, hogy a Jónasz ki fog-e tépézni rám. De hogy intézik el? Inkább meg is halnak. Jó, meg midre ment. Jön egy kicsi izőt vennem, ellenük, ha véletlenül eltalálnak mellett annyira egy hit. Meg az rinket megveszünk onnantól kezdve már. Nem egy hitelnek olyan könnyen. Division szerencsére van, azzal nincs baj. Az lesz a Dariuszt így egy vébe, nem akarom bevállalni. Ez a luxot be lehetne. Mi? Az is meghalt? Mi a fene? Tudod, mi a fenét kaptam ott? Mi kaptam azért asszisztot? Rálőttem volna valahol. Azt még nem boton kéne, hogy legyek. Midet vegyük már be, ha tudjuk. Jaj! Rányaltatások. Meghalok. Hát... Nagy makkom volt. Hú. Ez sárkány is ne halljon meg. Jaj, ne hallj meg, spanom. Ott be kell.
Na free barom, miért nem oda megyünk? Olyan engem akart. Jaj! Nagyon jó, végre megindul a csapat. Ezt gyorsan el kell vinnem. Köszi, hogy ide jöttél. Mi a fene? Mi a fene? Egy Darius ulti egy hitel engem. 1221. Egy Darius ulti egy hitel engem. Ah. Hello, hello, hogy megy? Szia kis Delmi, kérlek szépen. Ez az első meccsem, mert eddig végig Words közvetítés volt, ott 2 darab BU3-as meccs lement. És most vagyunk ott, hogy... erre nem is tudom, lehet, hogy ez live steal-t vegyek inkább, ne Infinity-t. Lehet, hogy crit kellene, akkor még jobbakat robbangatnék rá. Hát most gyorsan ki kéne találnom. Ez az első meccsem, ez nagyon jó szerencsére. A Words-ök meg nagyon jó kis meccsek voltak, tehát izgi eddig a mai nap. A Vision-t rakjatok már oda. Darius nem tudjuk megölni. Jaj, csak be kellene hajni meg. Hogy a fenébe lett az én erős ez a Darius? Megint 1400-as vezet gyújtva. John is volt a rövid szólók, mert 5 és fölőre megy, igen. Igen. Azt mondta, hogy ezek itt finishelik. Na ne. Mobokat vidd le, aztán jók vagyunk. Jó. Sari is ott van, nem hiszem, hogy baronra fordultak volna vissza, vagy nem tudom. Lesznek bot side-on Sarira. Ezt le van vardozva, nincs is rá semmink. Mi a fene történik?
Csápjával túléli. Kijött az exhaustja legalább. Nem tudom, hogy damage-et vegyek-e, vagy mit. Lifesteal, damage, lifesteal. Tök damage-et ezt akarok jól pozícionálni. És ezután se lifesteal-t veszek, hanem ezért Last Whisper-t, hogy ezt az armorját szétszakítsam. Nem hiszem el, ez a deck, ez mint egy bronze player, de komolyan mondom. Ó, az Isten áldjon meg Zex. Bármikor kellene valamit, hogy jól csináljon. No. Nincs olyan opció, hogy bármit jól csináljon. 2-4-ben van a Darius, az mondjuk elég kemény. És picit én is rossz helyen voltam. Nem fogják tudni finisálni. De belkodik, mert csüt között. Yes! Pontosan. Pontosan okszaj. Ez lesz. Hát ez ezerszer jobbak voltak. Csak nem tudom, hogy hogy és ki és miért. 0-13. 19-19. Ebben még egy mes fér bele. GL&HF report Z. Thank you. Oké. Report, negatív, nyomott mindent. Jaj, ked. Hát ezt pedig próbáltam elég perfektül megjátszani a dolgokat, de nope, nem jött össze. Többiek non-stop mentek fájtani, miközben nem kellett volna, tehát minek mennek oda? Nem vagyok ott. Minek harcolnak? Baronoznak, oké. Mi van akkor? Baronozzanak le? Nem kell nekik oda menni, meghalni fölöslegesen. Ez kb. Mit tudom én, 5-ször megtörtént az előző meccsen, hogy fölöslegesen meghaltak. A Zek az összes spelljét mellé nyomta, egyetlen egyszer nem ugrott be. Én pont meg akartam nézni, hogy a Zek ez first time Zek volt? Mi a fene volt vele? Nagyon rosszul játszott, meg bedob topra az Isten itt neki. Murk Wolf. Can we swap, please? De ezt a hírt, hogy van a hír rá, itt azt nem értem. Már pont a Caitlyn-t akartam bannolni, biztos kiégne, azt bannolnám. Hát amikor bannolgat, de nem válaszol. Szeretem ezeket a playereket. Én nem írt semmit. Mindegy, akkor topozok megint. Go. Akkor megint nem bannoltam a Caitlyn-t. Ejj! Az Isten itt neki. Mi ez a sok botban? Support Timo? Oké. Mi jöhet még, srácok? Mi jöhet még itt? Support Timo. Szappoljunk. Mi desünk? Szappolj. Szap. Ez is jó. Na. Mennyi az idő? 19-22, akkor bőven időben vagyunk. Ja, ez az MSB-s kérdés, meg amúgy MSB Insta, MSB Twitter, minden. Minden is ki van rakva, tehát ott meg tudod nézni úgy a dolgokat, ha esetleg azt nem követnéd.
Jó, csak a pillanat itt. Megint kiszaladok, lakásba futok egy kört, mindjárt jövök egy szek, jó? Addig pont elindul a meccs. Akkor itt is vagyunk újra. Mai nap utolsó meccse következik. Egy jó 6 órás stream lepörgött ma is. Hát bízunk benne, hogy Braum Samira van boton. James Braum. 007-es ügynök. Elég jó. Elég jó. Na nézzük. Sakó, igen. Ignite, Smite, TP. Ott is TP, világos TP, itt van. És kajak Timo jungle-ünk van. Vagy jungle, mi ez? Timo support. Mi lesz ezzel a Timo supporttal? Ezt még nem tudom sajnos feldolgozni, hogy ebből mi lesz. Mindenféleképpen egy érdekes történet lesz, maradjunk annyiba. Na jó. Feltéve, hogyha betöltene a játék, de megint valaki miatt 5 évet kell várni. Szerintem valaki mindig kifagy. Amúgy jó, örülök neki, hogy már nem én vagyok az. Van Korgi? Korgi. Van bezony. Egyébként nála a Timo Sakó teammate dodge-ot jelez. Hát... Miért dodge-olsz bármiféle ilyet? Vegyél rólam példát. Nem dodge-olom ki a 2 karaktert, és ezzel fogok nyerni. Stay. They will come. Raid them here. Jó, leszik nem jönnek, akkor mindegy. Az egyet ide kidobok egy vardat, aztán... Mert dozsolják a társakat 50-50? Miért, ha most azt mondom, hogy Zek meg Darius? Akkor mi van? Az is 50-50. Azokat mi nem dodge-olod le? Vagy bármi mást is mondhatnék, azokat mi nem dodge-olod le? Aki dodge-ol, az számomra az vesztes. Dodge-olni egy játékba, semmi értelme. És jobb, mint egy Aurelion? Na, mi van, hogyha Aurelion szólt pikkelnek be midre? Azt is dodge-olod? Timót most rework-ölték, amúgy nagyon menő. Steel hasznosabb? Persze. Minek mit jelent ez a szó, hogy hasznos? Mit jelent ez a szó, hogy hasznos? Ja, ott vannak. Braum! Szép. Menő ez a Timo imót hallgatás, beállok rajta.
Ez vicces lesz. Megadom, ennyi elég. Az meg a Mikulását, mi van itt? Karácsony kisdámbi, mi lenne? Már karácsony van, ez már mindjárt december. Közel vagyunk a decemberhez, mint a januárhoz. Mikulás, meg a kis ördög, ki a jungler? Gwen jungle. Azt mondta, a sajt az most nagyon OP, hát hamarosan kiderül, ha itt összefutunk vele. Felére flash-át az a Brown. Mi nem tudom megfogni őket és kicserélni amúgy. Miért nem? Oly. Mit csinál? Ott valami turpisság van. Ott valami turpisság van. Trollkodik a kis barát. Elflash-sel, ad egy killt nekünk. Tartsa meg ezt a jó szokását. Jön megint? Ez jön megint. Meg akarja venni? G a G-hez. Good jobb. Hát, az előző meccs után most kapunk egy free win-t. Köszi. Köszi játék. Értem a célzást. Előbb annyira lettünk szivatva a random zekkel meg a Szotyi társakkal, hogy most ad egy free win-t. Látod? Ha van Sakú, ha van Timo, minek dodge-olsz? Simán lehet, hogy az enemében van egy ilyen, és akkor nyersz. De simán lehet, hogy nincs ilyen, de OTP Sakú meg OTP Timo, és lekerrizik az egészet. Akkor mi van? Meccset dodge-olni? És köszönöm, nem értem, hogy miért csinálnak emberek dodge-olgatásokat. Ugye ez barátom ott. Nyomjad, Timo! Ki kell égetni azt a Braumot. Nyomjad. Zené! Úgy pont, hogy nem kéne pusholni, de mindegy. Pusholjunk. SS. Samiramis. Samira elment topra. Viszi a plate-et. Jó, pajzsa nincs, most mehetünk. Oly. Tudat azért szakít a HP-jából. Mord.
6-os mód, de kicsit tímunkat elvinni azért az összecsukódna. Ott sajnos. Majd a korgit megkeressük, ha meghaltál. Meg. De most is meg tudjuk keresni. Pont a kis popsia. Korgi, ha meg... pont elugrott. Nem meghal. De az Korgi. Nem hal meg. Azt mondta, hogy ő el még a végén. Jó. Order hazament szerintem. Szerintem a Braum is hazament. Time to push. Ezt itt hagyhatnád nekem a play-t, amúgy spanom. Én support az ilyen, aki elviszi az AD carry-nek a play-tjét. Megörülsz, hát szernye is van. Így repülő, csak kutya belülre óvatosan barát, mielőtt itt még olyan dolgokat akarsz csinálni, ami nem biztos, hogy jó lenne. Ez nem az. Hoppá. Nice steal. Valamit. Ujjaj. Szamiratok. Flashen a Braumra mindig jó, nem? Hogy élte túl a tím, azt mondjuk kérdezzétek. Türürő, repülőhang? Igen. Türürürü, ha meglátnám, de és nem látom. Nem, 21-én van az első MSB meccsünk? Hát 2 hét múlva, hétfőn, az nem tudom, hanyadika. Mert akkor is láthatatlan lett. Hát erre tudok csak én is gondolni, hogy ott láthatatlanba elizé szaladgált jobbra-balra, és nem találta meg a morde a spelljeivel. Ja, bocs, csak mert láttad a címet? Nem kell félni, barátom. Hát... Kivárvány korki. Flash. Öreg lasszitet lekéstem. Bántom, de hogy bántom, simogatom. Simogatom, de nem kér belőle. Ó, basszus.
kapott egy XD-t. Bam. Hát jó, ők is bántják az én társamat, akkor én is bántom őket. Ez a játék, ez ilyen bántós játék. Legalább a free play-tek itt vannak nekem, nagyon kedvesek vagytok, köszike. Olyan barát megjön vissza. Pam piram pam pam param pam. Szevasz, Timókám! Ajaj. Mana nélkül mit érek én? Hát ja. Szamira 3-3. Na gyere Szamira, bemutatom én, hogy kell játszani. Fogja vinni itt a botot, vagy topot. Botot. Beviszi hát. Ó, nagyon jót csinálod. Nem is kell ráugrani, ha ő beérne mobokra. Nagyon jót csinálta. Apci. Jaj. Ott van a herád. Így beelvihetjük. Egi, köszi. Értem, ezt a Szamirát 3-4 van, barrierje van. Itt van a Gwen is. Es. Hát megölne amúgy. Még szúrtok a Wordbe? G2. Csak a G2. Te? Control, kinek szurkolsz? G2-be vereszik holnap a T1 ellen. Ó. Nem akartam ott marazni, elég riszki lett volna.
14-0-0. 14-0-0 a kezdése a meccsnek. Tudja, hogy tárcsorog amúgy. Közvetíted remélem? Persze. Egyértelmű, hogy közvetítem. Elveszük kajfegzét. Biztos, hogy tudta, hogy hova érkezik be. Bam! Fogadni lehet valahogy az MSB-re? Nope. Akkor chipspop már megkészítve 2-ig? Igen, ez jó hozzáállás, ez tetszik. Bekkeljünk el. Aztán ráadat kéne még gyors elvinni, amíg lehet. Azt is elvihetjük, ha tudjuk. Már nincs ott, akkor mindegy. Rád, ne a pirosot vidd már! Már rádat viszi. Nem lesz meg annyi idő alatt. Nem lesz meg annyi idő alatt szerintem. Ne vidd a redemet. Mi van a topon? El tud jönni? Szegény barátomat lecsízelté. Hát, megyek itt izé. Látom értem, hogy oda felmenni, ott 5-en ott vannak. Meghalnak. Csak kik, hogy bekkelnek. Jó. Ezt még nem hiszem, hogy be tudom ütni. Ide fognak érni. Ide fognak érni. Nem baj. Ritúret elvittük. Pirosuk lejött, azt is elvisszük, meg az egész csapat. GL&HF flash-sel. Óvatosan, ha megint non-stop úgy fájtolnak, hogy ott se vagyunk, hallod. A baront, ami nem akarjuk elvinni. Hát ez nagyon simán meghal.
Oké, go midre. Sari. Aztán minden finish. Topon megölték a Gwent, nice. Az jó. Kicsit el kellett pörkölni a Summoner Spell-émet, de megérte. Csak vigyük be. 1-9, mondjuk amúgy az a durva, hogy még így is bőven erős volt. Hazamegyek inkább, az a biztos. Hogy mit csinál. Nem csak szórakozó velem, hogy ekkora range van a Gwennek. Hát mi a fene volt ez? Aj. A turret rám lő, oké, azt én hibáztam el, de... Unlucky. Van a jungle? Yes, 4-4-ben van. Pont gondoltam rád sajt. De ez mindegy, ezt én rontottam el. Itt beleszaladtam abba valamiben. Ott bekken az egyik. Itt szaladgálnak ezek ott a baronnál. Gwen jungle most nagyon OP, te is azt szólod? Hát most te is azt nyomod, sajt is azt nyomja. Ennem is azt nyomja. Hol láttátok ezt a Gwen jungle-t, hogy mindenki ezt nyomja? És akkor ledefelé megviszem ezt. Mi a fenhez a Gwen, hogy target... Nem lehet letargetálni az embert. Ezzel biztos, hogy amit csináltak, ez nem ilyen volt eddig. Egyetlen egy, semmit nem tudtam kinyomni rá, mert láthatatlan a pali, meg végigsebez. Ez mi a fene? What? Ez mi a fene volt? Láthatatlan, nem lehet hozzányúlni, ütöget, pörög, és annyit damot, hogy belehaltam egy kombójába, úgyhogy nem tudtam. 1550. Hát ez nem lesz, mert azt még nem akarom eladni hozzá. 3 minutes slow csatornán láttam erre a tutoriát, aztán kipróbált, és eléggé hogy gyorsan ki lehet vele írtani a jungle-t. Nice. Gwen kapott egy nagy shutdown-t, ez bajos is lehet. Ez a Blue Corby.
Hanyadik sárkányunk lenne? Negyedik. Akkor az 40 szakasz kell körbegombázni. Nem vinnéd el a farmomat, gyerek. Örülnék neki. Hát, ez hihetetlen. Teljes mértékben hihetetlen, amit történik. Hát azért csak nem saját, azért valószínűleg van countere. Valószínűleg van countere. Ez az ember. Ez nagyon vakon van, 0-10 a spanom. 0-10. Csak megölök ott 3-an. Wait me. Micsoda 10-ben jungle matchben egyszer buktad, az is kémét volt. Az nehezebb megfogni, de butás. Hát... Micsoda vardom, de... Ez ennyi volt. Egyszer halok meg, ez finishelik megint. 12-3-ban vagyok. Hogy lehet 0-11-es Marci velünk? Just death, don't go out. Clear the mobs. Arra egyet ráütetnétek. Wow! 1-11 VP. Go mid, I will death top. Ugye mert jön buffolva lett. Hát hiába van buffolva, tehát spanom, ha csukott szemmel játszik, úgy azért nehéz.
50 szak a sari. 50 szak a sári. 2050 kell, vagy 2500 kell. Ez megvan, akkor maxos vagyok. Megmaxeladom aztán. Jelen még a cipőmet is tudom upgrade-elni. Jó. Van-e? Sari előtt halál az mindig jó, mi? Ó. Megkérdeztem, hogy ez az, amire valami történt amúgy. Mi volt ez a Samira, hogy ilyen nagy tornádóval ugrott rám? Inferno trigger. What? Az még nem is az útja volt, vagy ez már az útja volt? Így nyomja el. Az instant elpusztított engem. Ezt esküszöm nem értem, hogy mi volt. Ez a spanom, ez 16 hétben van. Ő is maxos. Milyen érdekes, és egy hitel engem. Happy Rounder. Hát mi volt az a rámugrás? Mi volt az a defekt, hogy úgy ugrott rám, mint valami izé... Nem tudom mi. Na mehet a menet. Jó. Nyolc négyeskben. Kemény. Baj kijön, az engem valószínűleg, mikor te elkapja. Nem kapja. Fogjuk tudni bevinni. Ez a morda azért meghalni, de a mordiuk szerencsére ugyanúgy vakon van. Kettő 13. Ez, hogy Brikeres level 15, tehát az miért piros? Hát ez már megvan. Az a korki, az nem ölhet meg.
Hogy ők eddig lebaronoztak. Most csak szórakoztak velem, ugye? Teljes mértékben hihetetlen, mit történik. A Korki túléli, ez megöl, és még finisselik. Aj, 0-10-es jón barát. Nem lehet nyerni ebben a játékban, hogy mi van? És viszont nem értem. Hát ez szomorú. Unlucky. Unlucky. Volt Atroxunk. Vagy az senki egy hibát csinálsz, és ez van. Ez így van. Így van. Egy halál és vége. Hiába vagyok 12-0-ba. GL&HF report. Jó, please. Riportolni akartam, nem tovább menni. Még ilyenkor is riportolni. De hol voltam úgy az Atroxunk, mert ugye én egyszer nem találkoztam vele? Csinált ez bármit is, amúgy egyáltalán nem? 18 ezre volt neki is. Hát ja, náluk 2 jó volt. Sakó is 6-3 volt. Hogy volt csak 13 ezre? 325-os farmon volt, ami ez nem rossz. Hát de semmit nem értem. Semmit nem értem. És még így is több. Adjuk majd még így is többet csap az álma izé. A Timo. Hát hogy a fenébe? Vezettünk a 29. percig. Itt mentünk 8000 góldal, aztán meg plutty. Itt volt az áttörés. Ezt ennyi. Team Gold, Advantage. Team Gold. Champion Gold. Ez a 3, ami érdekes. Végigvezettem, és itt volt áttörés nálunk is, ahol beelőztek. Kemény. Neki. Na jó, hát ennyi volt srácok a mai napi stream. 21:30-tól pörög az MSB-nek a meccse. Ugye a felsőági döntőnél vagyunk. Cody fog összecsapni Fekete Mikék csapata ellen. Ez lesz itt a mai napi meccs, tehát 21:30-kor lesz a kezdés. Gyors belinkelem, hogy melyik csatornát kell bekövetni, hogy tudjátok nézni majd az adást, ha érdekel titeket, itt van. Ezt kövessétek be, MSB alsóvonal. Fekete Mikék, amikor lesz közös videó? Nem tudom. Szerintem 2 éve megbeszéltük, hogy majd nyomunk valamit. Azóta eltelt 2 év, és nem nyomtunk még semmit. Majd egyszer lehet, hogy eljutunk odáig, de ez eddig még nem jött össze. Na, köszönöm mindenki a mai napot, köszi a figyelmet, és akkor holnap Worlds G2 versus T1. Megnézzük Caps meg Faker mit alkodott miden. Utána még lesz a blyy Gaming meg a PSG meccs, de jó, időm nem tudom, hogy arra lesz, hogy azt tudom megközvetíteni nektek, de a G2-t az biztos, hogy végignézzük, és ennyi a terv. Holnap nem hiszem, hogy tudok hamarabb jönni, tehát szerintem ugyanúgy 14 előtt érkezek streamügyileg, és ennyi a sztori. És nem megyek hozzá kőgolyókat emelgetni? Hát annó én mondtam neki, aztán azóta nem lett belőle semmi, azóta meg már egy picit más vizeken vagyunk, de majd egyszer úgy is lesz valami, tehát én amiatt egy másodpercig nem aggódom. Ennyi a sztori. Köszi a figyelmet nektek, további szép napot, meg estét, és akkor este másfél óra múlva az blyy.hu csatornáján folytatjuk. Szevasztok mindenkinek, ciao.